Hello! Mindig. Lejjebb ment a kamerám. Na jó. Na. Ezt... I'm missing you. Ugye, nem is jót használtam. Na. Visszajövök még. Na jó. De akkor így csontos, szevasztok. Mizó, hello, hello. Lószar. I'm missing you. Dik. Na. Hopp. Ilyeneket lehet csinálni. Na indítom magam ezt. Ebből kilépek. Ja, közcsontos 100-at megköszöntem. 200, nem is 100. Hát nem köszöntem meg, sorry. Tényleg voltam terelve kicsit, most egy dolgot be kell állítsak.
Várjátok, itt át kell pakolnom magam. Csésbeállítás, ide én ide kell jöjjek a bejátékba. És ha megint van cségó fesztünk, kb. Most tudom, hol lehetne jó. Kitaláljuk. Ennek keresem, hogy 11 mennyivel jobb, mint 10. Hát nem tudom, hogy jobb-e amúgy bármiben is. Nekem a streamer gépen 10-es van még, a gamerem meg 11 van már elég régóta. Nincs bajom egyik se. Úgyhogy nem tudom. Igazából. Igazándiból. Na. Pop-out activity. Csak hogy a YouTube-ra is streamelek, és itt összeállítgatok dolgokat. Állítgattam, hogy ott is minden meg legyen, faszám. Na! Jaj. Megeret meg be kell dugnom, pont rá. Jaj, DPI-t kell állítani, mindig elfelejtem itt a bejátékba. Talán ez a... De hiába húzom le... Melyik? Ja? Ez. 2 bögrém van. Kérte kávét? Na, ugye ott tartottunk, közben egy recap egy kicsit, ha most már megy indul már a stream, már egy kicsit most már 20 perc után XD, hogy lent vagyunk a Lower Semini Millben, ahol loptunk, meg csaltunk, meg hazudtunk. És ki lehet ütni Hanselt? És el kell mennünk valami Bonniehoz, valami secret helyre. És kaptunk itt egy ágyat. Azt hiszem ilyesmi. Röviden ennyi amúgy. Ugye elkezd meg ilyen főzeteket fogunk, ilyen gólemnek a, nem tudom mit fogunk csinálni, gólemet akarunk csinálni, valami ilyesmi, valami gólemet. Azt, what the hell, hova estem én le? God bless. Aztán, hello Máté, hello Mart, reggel mindenkinek. Aztán muszáj vagyunk ilyeneket csinálni, hogy bejuthassunk az esküvőbe. Vagy esküvőre. Itt kell ütnem haverunkat. Come and fight me. Look at you champing at the bit. You do have the coin for a wager, don't you? Wait, you never said anything about a wager. Did you really think we brought... Well, maybe we do a bit. But still, if you want to fight, you have to wager something. Persze, ennyi. You say so. Here's the coin. Great. Get your ass ready for a good kicking. Arse. Get your ass ready. Gyere. Vágod, hogy amúgy én nem kaptam még ki fist fight-ba.
Jaj. Ha? Jöjjön. Nice. Nice. You fight better than I'd have expected. Thanks. But we'll see how you fare against Malik. Oh, Vakit, and hello. about your coin. Ó, szar. Seems I must have dropped it somewhere around here. Neked meg kell Try lenni? scouring around, maybe XD. you'll find it. Kaptam grosent. See you later. See you around then. Lehet beszélgetni még azoktól függetlenül? Pocket, takedown. Would you know of any other way to make some extra money? The only thing you can do in this backwater is steal cabbages. But go and ask those woodcutters on the opposite hill. You might find something more interesting there. Why the woodcutters? Just think about it. They've been cutting timber in the middle of nowhere for a pretty long time, and they get paid for every wagon they unload at the sawmill. They work all day long and don't move an inch. They have nothing to spend their money on. I think I know what you're getting at. All their earnings must be hidden És ezt somewhere in fel their kell camp. csinálni, hogy végigmegy And it must mindenki be a mindenkit lot of megöl. money. Persze. Minden lesz a játékban, mondom, ez a jó. Én amúgy nagyon szeretem az játékokat, hogy megvan neki csinálva, hogy azt csinálsz, amit akarsz konkrétan. I like the way you think. I reckon I'll pay them a visit. But if you're stupid enough to get caught, don't say a word about me putting you up to it. You hear? First, I'd lose my job, and then they'd beat me to a pulp. Don't Kodinak you való. worry. Amúgy ezt lehet, hogy már élveznék, Kodi, bár nagyon sok beszélgetés van, azt nem biztos, hogy szereti. Malik. Lehet azt skippelni, mondjuk igen. Stalkelni pont azon. Aha. Hát amúgy, akkor mondjátok majd Kodinak, ha nyomja, vagy majd mondom én neki. Úgyis longdárkozik, gondolom, mindig este. Ajánlom neki. Amúgy. Well, ready to brawl? Aye, all right. Lootolni szeret? Ebbe lehet lootolni. Elég No jól. funny stuff. What funny stuff? Kicks in the balls, fingers in the nose, biting and shit like that. Try something like that and I'll rip your head off. Don't you worry. I can hammer you without any of that. We'll see about. And what about the wager? Here it Persze. is. That's the 10 pénz. Jaj. Na. Take that. Come closer. No, you don't. Nem -e. Azt most kaptad, haver. Closer. Menjek közelebb, ha most ütöttelek szarra, hülye. Hülyék, én nyertem. Haló? God damn! You gave me the runaround. You all right? Well, a bit of liquor to ease the pain, a bit for the tummy, and I'll be all right. Mondjuk ez nem egy olcsó játék, lehet, hogy nem akarja megvenni amúgy. Bár amúgy ez a játék, tényleg ha valami, akkor ez a játék is megéri a pénzét amúgy. Ritka, de ugyanannyit fizetsz, mint egy másik játék, amiben van mondjuk 8 óra vagy 6 óra content. Ebben van 200, vagy hát jó, annyi nincs valószínűleg, 100, valannyi. Giving up? Szava Vira. I Let's want to fight. fight you. Are you sure? I could break you in half. Don't Go. you worry about me. Well, shall we? Well, if you say so. Got the coin for a wager? Yeah. Get ready then. Jó, lett keményen, böcskös. Hát úgy kezdem, hogy szétverem a fejét.
Na hát jó. Havert ezt püföltük. XD. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Mit nem. Hopp, szavasz. Well, fuck me. A stripling like you, and you whip my ass. You're full of surprises yourself. Not even Pa swore as much when he whacked his knee with his blacksmith's hammer. Oh, I know. Once a fight starts, my mouth takes on a life of its own. Here's the coin you won, and go and see Crazel. He could send you to Shelly-off instead of me. Nagy füzékverekedők vagyunk. Kicsit hajaz a Witcherre? Milyen témában? Greetings, my friend. Defeated Well, all your Miller. hands. It seems I defeated all the hands you have here. Good work. But it's a shame you didn't show up here before going to fight in Jellyov. I'd have had a wager on you. You know what? Have a few groschen from me, so folk don't say I'm Lehetett stingy. volna idejönni és utána menni Ah. harcolni. Ah. If you get bored fighting my fellows, look around the woods by Kopanina. Seems there's some peculiar fellow living there who knocks 7 shades of shit out of anyone who as much as looks sideways at him. Near Copenina, you say? Ja, végül is az, hogy open world, bármit csinálhatsz. Have a chat with him. Seems Ott he's is some herbalist or csinálhatsz something. kinda bármit That amúgy. doesn't seem right to me. Jók ezek. Strongest bloke around and he's growing flowers? If that's true, there's no sense in this world at all. That's all. What's new? Nothing much. What do you have? Veszel ruhákat is? Várjál akkor. Van még nálam? Biztos, hogy van, nem? De úgy. Lopott cuccok. Höhö. Höhö. What do you have for? Hol tartunk? 70-nél csak. Hát minden az izénben van mi? Táskába, vagy mi ládába. Bár itt is van láda most, nem? Eladjuk neki. I'd like to do something. Sure. Tudom, 80-at kérek. Jó lesz. El is fogadta. Lehetett volna többet, akkor azt jelenti. Most kéne nekem... Hol is vagyok? Itt van az ágyam, ugye? Van egy ládám. Az én ládám? Ó, nagyon jó. Ennyi minden nem fog tudni megvenni, úgyse nem. Ja. Nem sok ilyen láda van, legalábbis... benn van. Ez a második, amiről tudok. Azt lehet, hogy van több, amúgy csak nem tudtam, hogy ilyen helyeken van mindenhol láda. Amúgy opció. Hol ez az öcskös? Ja? Eltévedtem, genyó. Mennyi pénze maradt? 259? Hamar el fog kárni. Mondjuk egy ilyen mész megtartok, ahogy nézem. Egy fölös? Fölös amúgy. Sose fölös, hátra kell valamihez.
Jó, várjál már. Nincs ennyi pénzem már. Sok lesz. Let's talk about the All right. Do you accept? We're near. Aye. Amúgy benne van. De arra gondolok valamihez a fegyvertéren, mert ugye volt nem olyan rég egy combat training, amihez meg csak swordot lehetett használni. Ilyenre gondolok, hogy hát ha lesz valami, ami csak mészre. Hol vannak a könyveim? Kéne tanulni. Ja, én csak ezt, de hát kevés esélyt látok rá, de... You never know. Cheap old nag. Ja. Akkor eszünk, alszunk, kb. Ennyi volt a napunk, kinda. Ezt még megesszük, nyom. Careful. Menj már. Most. Food poisoningem van egy kicsi? Ja, kaját, aminek már 5 conditionja volt, látom őket mondani. X, D, A, ezt elrakjuk. No. Jó. Hát akkor könyveket is elrakom, aztán majd eladom. Fú, mennyi mindenem van, te atya úristen, gyerekek. Verekedés, evés, alvás, egy kis tanulás. Boszorkányüldözés. Jó reggelt, sziasztok, hello mindenki, csomű. Na, mehet a Bonnie. Fác, én azt mondom. Esküvő, hát még nem jutok, nem ott tartok ott, jaj. Hát Kaiden most csinálom azt a részt, hogy be tudjon vinni valaki esküvőre. Valami ilyesmi. Ez mi volt ez a hang? Lőttek? Vagy ez mi volt? Hallottátok? Gondolom, hallottátok. Merre? Ó, itt erre. Hol kéne mennem? Itt föl. Gónszék? Ezt csak haltam volna már. Gónszékenyú. Meg itt a kávé van. Végé. Ja, igen, ja. Hát, ja. Kalács Turi is az volt, nem? SVD. Az hangos. És ezek nem lőnek hangosan. Gónszék. Vagy neki vagy van hangos fegyverük? Én gónszékat nem sokszor öltem meg. Összesen így 3-szor szerintem. Van? Ja, hogy tripwire volt. Ez káron nincs hangtompító? Na szevasztok, hello mindenki. Why do you work for the miller? Well, how can I put it? Anywhere else, they'd have kicked me out by now. The miller's the last person who'd still give me a job. Ja, ez volt beküzdélve oda. He says every idiot is of some use at least. Városba. And you see that as a compliment? I see a coin in my hand every week. That's all I care about. What did you do before you started working for the miller? A bit of this, a bit of that. When I was still a boy, I stirred lye at a tannery, and then I slaved away at a dye house.
but since I came to the town, it's been, well, let's say not exactly honest work. That's what I'm best at, see? What do you think of Crazel? Is this some kind of test or what? I can think what I want and I keep my opinion to myself. And you ought to do the same. Birch. Long time no see, eh? Crazel gave you another job. Yeah. I proved myself to him last time, so why not continue our collaboration? Did you come here to make fun of me? Just like Bonnie? As soon as she showed up, she gave me hell over that manuscript. No, not at all. I just need to find out something only you would know. So, Zinek, have you any experience with saltpeter? Oh, I never want to see that shit again. I still have the taste of it in my mouth. And Bonnie and me was taking turns tasting it. Weren't you afraid a dead soul would enter you through it? What? What are you babbling about? Dead souls pass time in niter crystals, don't they? That's why the miller is looking for them. To bring the golem to life. You fool! We're looking for saltpeter to sell to butchers for salting meat. There's good coin in it. Well, the miller told me something different. You can't believe everything he says. A golem in the mill. He's yanking your pizzle. Yanking your pizzle, ezt nagyon sokszor mondják. Are you yanking my pizzle? You know how it is. What can you tell me about Bonnie? Well, you mean Cheeks or Jezebel? Are those nicknames? Dunger, Snowdrop, Vixen. The fuck? We always come up with the stupidest names, and nobody sees through them anyway. Bonnie's been here the longest, and has the most experience. De leszakadt az ég, She gyerekek. still puts up with Crazel and his mad notions. Bleh. And I think she likes animals more than people. When I try to talk to her about work or weather, she gets bored. What sort of place is this? Our secret place, where we can quietly plot sneaky plans for our Persze. beloved miller. Behind that boarded up door? Tűz az jó bírja. What's inside that cliff? Meg a leves, You vagy know, kaja, nem tudom, hogy nem fut ki. XD. Rubbish, Nem lesz tele. rats, filth. Look, I know Bonnie ordered me to clean up in there. Thanks to you, I'm sure the movement of goods will start again soon. So it'd probably be good to have some order around here. I just haven't got round to it yet. Zinek, I have a few questions about the saltpeter pit we're looking for. So now you need me, eh? Ja, ez megvan. Take care. Szevasz. Hello, Bonai. Lord be with you. Veled is. I'm Henry, Miller Crazel's new apprentice. He sent me to search for a niter pit and said you might be able to help me with that. Of course I will. I'm Bonnie. Nice to meet you. Én meg Bonnie. nem. Szevasz. Not a name I hear often. It's not the name I was baptized with. In our craft, it ain't a good idea to tell people your real name. That's why we use nicknames. What should we call you? Én ez vagyok. The Wolf of Skalitz. Well, that's not very creative. You know what? I'll come up with a nickname for you kreatív. myself when I get to know you better. Did you Az bring me kösz. something from the mill? Actually, Crazel said you'd appreciate some herbs. He's right there. Do you have some for me? Hát szárítva van, az jó? I'm sorry. I got nothing for you. I reckon I'll just have to scrape together the ingredients for that magic ritual myself. What kind of magic ritual? The kind where Zenek finally gets some sense into his head and stops making stupid beginner's mistakes. Just so you know, that mess with the author of Hermes Trismegistos would never have happened to me. Not me. While we're on the subject of rituals, did Crazel tell you about the golem? He did. And what do you think of it? I'm curious to see what a golem made of flour will look like, but I'm mostly curious to see if Crazel will really be able to breathe life into it with the help of saltpeter. I'm more worried that as soon as it comes to life, it'll slay us all with one blow. So,
If by some chance it looks like something's going wrong, you won't see my heels for dust. Yeah. And I suggest you do the same. XD. But that's enough of that. We're not going to stand here talking about flower golems when we've barely just met. I'd like to chat with you too, Henry. Get to know you a bit. But if you're in a hurry to find Crazel's saltpeter, I won't keep you. No, no. I have plenty of time. Eső is eláll Where közben. to start? You know what? I'll start. When they caught Zenek in Troskovitz, I was scared out of my mind that they'd catch me and clap me in the stocks. I had to hide out here for a while, so I haven't had anyone to talk to. Life in the lair isn't all fun and games. Zenek and all the other mill knuckleheads were never worth much as company. So I'm glad the miller's finally found a normal hand for once. You've got a beautiful dog. What's his name? Mutt. What a cute fella. How did you find each other? És leszakadt az ég. Among the wolves. Not a word of a lie. That is, I lost him and then found him again in a wolf pack. Well, I'll be... That's what I call an interesting past. I used to have a dog, but I don't anymore. He died. He started getting these lumps all over his body. He stopped eating, just slept all the time. And then, well, what's done is done. And what about you? What kind of family are you from? Also, thieves? No. Pa was a blacksmith. I inherited something from him, I hope. Oh, really? Would you teach me how to make, maybe, barrel hoops? Those are pretty hard. Wouldn't you rather start with, maybe nails? Sure. I'm pretty quick to learn and patient. That is, with one exception. When Crazel starts spouting off his alchemy theories, I'd rather run for the hills. What do you think of the old miller, anyway? He seems awfully mystical. He has lots of experience, like as if he's lived for hundreds of years. It's his beard that does that. Don't let it fool you. Thanks for talking to me. It really is good to have someone to pour my heart out to. But now, about that saltpeter. Before you Nézzük, came, Sós Péter. and before Zenek fucked up with the manuscript, we collected saltpeter all over the place, mainly in sties. It has to be scraped from the walls. Horrible work, time-consuming and annoying. I'm not going to lie to you. We also looked in a few chests, just in case. You know. Anyhow, now all the sties in the region are scraped clean and we're sitting pretty on a nice barrel of saltpeter. Barrel is quite a lot. For the whole Trotsky region, aye. Unfortunately, Crazel said we need at least 6 times as much. 6 times? The fuck? Will one saltpeter pit be enough? I reckon so. There should be as much as Crazel needs for his masterwork. If you're looking for it, you ought to know how saltpeter forms. Do you have any idea? Talán. Certainly. You take a damp wall, like in a sty, you let the water evaporate from it, and you get this salty bloom. That's right. But like I told you, all the sty walls in the region are scraped clean and we can't wait. Don't forget that saltpeter crystals are formed in places where something is rotting. It can be shit or carcasses. Well, a Unlucky. saltpeter pit is actually nothing more than a mass grave. The best natural saltpeter maker. Crazel said saltpeter is a vessel for life energy. I get it that it's left over from dead bodies, but how do you get it from shit? God's mysterious ways. You know how it is. And he also wanted me to taste it. That's nonsense, though, isn't it? Unfortunately, it isn't. Otherwise, you won't know if it's saltpeter or some other shit. It feels kind of cold on the tongue. Jesus. And you know where to look for such a pit full of carcasses, do you? Not exactly, but I have an idea. Times are evil and there's plenty of corpses. A person who's digging holes
and throwing dead bodies into them and doesn't even know he's got a a saltpeter mine. Gravedigger. The local gravedigger? Exactly. And the one we have here in the region is also the knacker. Ah, the gravedigger Ignatius. I've already met him. He lives outside Troskovitz in the direction of Apollonia, right? Aye, that's him. So I'm in for a walk to the cemetery. Seems like it. Too bad you couldn't have walked around the county with us before. It was fun. Oh, And pretty useful experience. I learned a lot during that time, and I won't keep it to myself. I'd be happy to teach you something, if you want. I'll keep that in mind. That old gravedigger will be suspicious, so I'd bring him some kind of offering. He's always dragging those carcasses, so I'm sure he'd appreciate a slab of fresh meat from Troskovitz butcher. Good idea. jó He lesz. lives a short way from the cemetery, so at least the meat won't go bad on the way. Lots of luck, the Wolf of Scarlets. Why do you work for the miller? Because he pays well, and don't care how much coin I make on the side. You mean by stealing? And he doesn't ask any stupid questions. Unlucky. What did you do before? I got by any way I could. Believe it or not, I started in a convent. You? A nun? Well, why not? I was in the cloisters myself for a while. Oh well, different people have different fates. But we all ended up here anyway, in the armpit of the world. What do you think about Crazel? You're another one of those that don't know if they should love him or hate him, right? Crazel is his own man. Once you learn to get along with him, you can't help but admire him a bit. But sometimes, he's unbearable as soon as he opens his mouth. GG. I'd like to learn. And what would you like? Kemény. Mystery. All right. You have a kind master, hey, doggy? Hey Doge, yo man. Bocsánat, nem mehetek ide What are be? you doing here? Én nem tudom. Benéztem. Na, ő. Alchemy fejlődött is. Each time you brew a potion, you get 2 more. Extra 3. Azt a mindenit neki. Ez rengeteg. If the brewing process tolerance for your mistakes will be considered. Yeah, in the brewing, nem if. You also have the first level of this pack, the effect stack can result the advantage will be even greater. Nekem ennek az elsője Secret of Equilibrability. Nincsen meg. Healing potions heal you faster. Nincs is healing potionom. Rich potion or alcohol effect you have active. Igen, ez nem érdekes. Ez sem. De akkor csinálunk 3-at. Let's go. Scholarship. You're able to recognize difficulty of skill checks, but not your... Not your chances of succeeding. Ja. Mondjuk ez jó amúgy. As long as you remain still energy and nem. You will improve faster in craftsmanship and thievery. Amúgy ez jó. Ez is jó, ez is jó. Hát én nem tudom milyen healing potira gondol, mert nekem... Nyomtatom. De van az a chamomile brew, ez amikor alszok, akkor 3-szor jobban healelődök. Még ez is healelés, ha azt nézzük. Ez energia, ez food poisoning-et izél, ez este látok, ez hát heals 10, ugye, increase strength, ez ugye elmenti a gémet. Csak a plusz ilyeneket adok, kapok 3 percig, igen, 3 percig. De ez a mentő poti. Aztán van ilyenem, van ezek ilyen izék. Ez, hogy you lose 15% less health, ez igazából annyi, hogy fight előtt benyomom, és akkor kevesebbet sebeznek, tehát ez sem heal-el. Ez marksmanship. Ez ugyanaz, mint a másik, csak gyengébbek. Ez heal-el, 15-öt, ez is. Marigold decoction. Hát olyan nagyon sok heal potim nincs. Nem tudom, hogy van-e külön heal poti, ami elég sokat heal-ele. Én meg olyannal nem találkoztam, de még receptás sem amúgy.
Na, Troska, hogy itt miért van ez ilyen jel? Mit csináltunk? Elmentem előtte, genyó. Valamiért ilyen börtönjelünk van, de miért? Hello. Miért akartok bezárni? Amit elloptam, itt mindent, azt tudjátok, de miért tudjátok? All right. You caught me. I surrender. You're a wanted man. You've been loitering around where you shouldn't have, and I've received reports of things going missing. Don't think we're idiots. You've been accused of theft. You'll pay a fine, and if I don't find those things on you, you'll pay for them too. Hát de úgy lopt... És nekem volt egy küldetésem, hogy éjszaka loptam, egy embert lenokkoltam, de az miért tudja, hogy én voltam? Wait a moment. Sure we can come to an agreement, can't we? I just wanted to borrow it for a bit. But I forgot to ask first. That's not how it works. You can't just borrow things without asking. But fine. If you return it, we can let it be. But don't do anything like that again. Got it? The fuck? Ez nagyon jó a kölcsönből, igen, ezt nyomtam múltkor is. Majd itt nincsen nálam cucc, nem? Hát azért eladjuk akkor. Csak kölcsönbe vettem. Most miért mondjátok? Egy egész 3 katonának az összes cuccát, nem 4-nek, meg elloptam valami papírt is. XD, nagyon jó. Ennyi pénze van ennek? 370. I'd like to discuss the... That's more like... See, I can... Thank you. Szevasz. Viszont csinálom kéne potyit. Rayleigh, hello. Ilyet kell csinálni. Ja, előbb bor. Azt. Hulk Smash. Tehát itt már rég voltam amúgy, amint a lopás óta. Ma lopott cuccaim se lopottak talán amúgy. Lehet ilyet csinálni, hogy amíg ezt megforgatom, rakok bele egy ilyet. Meg még egy ilyet. Megforgatjuk. Addig összezúzom. És beleöntem, amúgy ilyet lehet csinálni? Mert papíron ugye ezt forralom tovább. Igen. Ugye papíron ezt meg kéne forgatnom és úgy csinálni, de... Kb. Most egy felé hízaér, vagy hát... Így jó lesz. Elvileg akkor az így készen van. Ha ezt így elfogadja jól, akkor az így jó. Időt spórolunk. Ja, ez komoly. Nem lopott el adó?
Azért most már tudok egy-két dolgot itt csinálni, de egyik se heal potti, nem tudom. Ura. Na, megyünk a butcherhez. Rustik, hello. Good day to you. Szevasz! What are you here for? Show me your... Bacon. Te mit veszel meg amúgy? Hát nem sok mindent. Nézd, van template-em, 4 darab. Kell neked tányér, 63 ér. Na. Veszek tőled 2 bacont. Egy csirkét. Aztán... smoked tenderloin, smoked pork, smoked beef. Na. Worried about the prop. That sounds fine. Pleasure doing business. Nincs mit. Hillpotti a marigoldos? Ilyet nem tudok csinálni még. De már van nálam ilyen, egy ilyen week. Ja. Vagy tudtam, nem tudok ilyet csinálni még, azt hiszem. Meg kell tanulnom, nem is tudom, kitől lehet recepteket venni. Valakitől lehet, csak már elfelejtettem kitől. Ja, ezértől biztos tudok venni. Itt a asszonytól. Hogy eladok neked is valami kaját. Hopp, szavasz. Troskovicsban gyógyszerésztől is tudok. Azok itt van valahol mi? Ja. Ez is jó info. Elfejtettem. Whoa. Szavasz! Greetings, my friend. Ignatius, I'm gonna need your help. Of course. How many are there? Where do you want to bury them? Shall we grind the teeth up, or do you want to take them away in your purse? None of that. I have a different, slightly unusual request. Bonnie from Lower Semine sent me. We're looking for a saltpeter pit. From Lower Semine? What pit? A saltpeter pit. I ain't never heard of nothing like that. What's it supposed to be? A pit to hell? Nah, it's actually just a pit full of carcasses. These white crystals form on the walls of it. And that's exactly what we're after. Ah, now I get it. You should have said you're looking for the pit I throw carcasses into. What's all this about Salty Peter? I'm going to go there anyway, so I'll take you there. Really? That was easier than I thought. Not even a chicken scratches in the dirt without hope of reward, though. You'll help me with something first. I have some collections from some Slatigo farmsteads, and I'd be a fool if I didn't use a helping hand. At least one day I can take it a bit easy. You want me to help you with your grave digging business? Why not? You look like a De van strong hús fellow. nálam, azért hoztam húst neked. You'll be a good helper. Jó van. Dragging carcasses around isn't exactly a Ó, a respectable strength-et job. húzzuk. But so be it. I'll help you with it. What else can I do? Grave digging is a job like any other. Sooner or later, everyone needs our services. And if it wasn't for us knackers, folk would have to deal with their animal carcasses themselves. Of course, I understand. I'm just a little worried about what people will say about me when they see me with you. I wouldn't like to lose the honor I've earned as squire to a nobleman. Don't worry about what people say. They'll only strip you of your honor if you let them.
So what then? Shall we take a nice little ride with my boys Snorter and Dragonfly here? Nice and early, at daybreak. Menjen. Didn't you understand me? We ain't going nowhere now. Like I said, be here at daybreak. That's between night and day. Ja, hát most azt hittem, hogy betölti és elmegyünk. I understand. Dick. Udajások leszünk, anyó. Voltok megpihenni? Ja? Sehol. Az csirkét, azt én... Ja, ez nincs megsütve. Nyom. Szavasz? Mikor akarsz menni? Vagy reggel megyünk? Day and night. Ó, vagy nem jót mondta? Didn't you understand? Like I said, be here at day. Ja, jó, akkor gondolom ez kell neki. Akkor jövök ide. Ő már alszik. Kiégtek, gyerekek. Akkor lehet, hogy az volt, hogy jó, csak nem 21, nem 22? Nem értem. Night and day, hát az night and day. Gyere ki! Blessings to you. The dew is still on. You don't need your horse. In any case, hop on the... Ez. Neki a reggel a between night and day. Hát ez is between night, nem mindegy akkor. Szavasz! Come on then, get a move on. We've got a long journey ahead of us, so get yourself comfortable so your arse won't hurt. So, you say you're from Lower Samine, eh? Not exactly. I'm not even from this region. I'm only doing some work for the Nem minute. megyünk, I haver. remember Crazel when he was still a wee lad. Even then he was a great big smart-ass. When I buried his parents, he was traipsing somewhere through the world. Maybe you heard what they say about Lower Samine round these parts. Crazel don't sell short measure, not that. He looks out for his reputation, but his helpers have been seen often in the villages after dark, looking fishy. Or during the day, in the pillories. Don't that Bonnie of yours belong to that gang too? Unfortunately, she does. Crazel ordered Bonnie and her accomplice Zinnek to scrape saltpeter off the walls of the sties. And when they had a chance to loiter about in the yards here in the region, well, they made good use of the opportunity to line their purses. Ay, ay, ay. What have I gotten myself into in my twilight years? Lower Samine's a thorn in the side for a lot of folk. Some on account of the competition. Some is just rubbed up the wrong way by that Crazel. Either way, all they need's the slightest excuse to grab their pitchforks. Go and grab the miller and shove his face right in his own millstone. Lazy bones. Banditák nem támadnak meg minket, hogy valami nem lesz. Whoa, boys, whoa! Ó, Come on. Come on! Are you deaf? Oh, they're acting stubborn nem again. állnak meg. Now listen, Henry. Here on the left side, you'll see the ruins of a cottage that's been abandoned for a few years. Hol? I can't see a thing through those bushes. You'll go and have a close look. Don't worry. I have a trap set inside the cottage. I wanted to lure a wolf into it, but that didn't work out.
there's a deer rotting Megint there esik. unnecessarily. So hop in there and bring it to the wagon. Jó. Finally, at least we're not blocking the road. Hú, nem látok semmit. Ó, hello. Marigold, az HP. Ó, itt háború lesz, hogy én nem mindent kapok. Ja, felvettem a axot, és jön a vörök ax. Ez úgy. Ja, aha. Nyugi, nyugi. Toiletben is valami? Hát... Jó szét van bombázva az a hely. Itt bent is esik? Lockpick, very hard. Biztos van más módja. Tetőről valahogy. Leszorultam. Oh, hello. Hello. Oh, Jesus, what a stench. Better quickly throw it in a sack and take it back to the wagon. Tizenhat, ezért találtam, az komoly. Hopp. Mondom, az ez. De nem. Ki tudom, mi se hova? Ruins of Slatego. Bezsákoljuk. Ja. Jó időnk van. Kora reggel. Hullákat cippelünk jó időben. És banditák. Aha, gondoltam. Nem banditák? This for sure. Look. Olyan itt hülyék. What's going on, Ignatius? I'm trying to explain to these fellas we've got nothing to do with no thieving around here. They should go to Lower Samine to complain. Two stinking pieces of shit was sneaking around our sties and cellars and lining their purses with silver too while they was at it. Some scruffy and dunger. You must be scruffy, eh? I'm Henry, and those, names mean nothing to me. Like I said, if it's rotten carrion they're after, they should have come to me. A passion for knacking is the only thing we have in common. Is that so? So prove it then. Take a good look at me. Do I look like a thief? Or more like a commonplace, maybe just slightly grubby, hired hand? At this rate, you could blame any old peasant who's grimy after a hard day's work. I don't know.
I don't reckon I've ever seen a real thief up close. Ask around about me and you'll find out everyone knows I can't stand a liar. I'll keep my promises and show up on time. So enough talk and let's carry on to where duty calls us. All right, listen. We'll be going then. But if you happen to run into them two thieves, you tell us right away, got it? Of course. You can count on it. Glad to hear it. Let's go, fellas. Ti meghaltatok volna, csak mondom. Szevasz. Not much left for us to do here, eh? Hopefully our luck will hold out, and we'll only be breaking the limbs of carcasses today. The next farm's just up ahead. Hop on, let's go. Ignatius. Róla jövök. De miért esik ennyire a idő, az eső? Milyen az idő? So far, I've just carried sacks. I already did that for the miller. Yesterday, the good wife from that farm came and told me both their pigs. Genje. Komoly mi? So we'll scoop them up and haul them off. I mean, you scoop them up. Haul them to my cart. He says it was a Azt hiszem, villámok vannak most amúgy. The pigs started trembling, squealing and puking, and then keeled over and dropped dead. It ain't my first day doing this job, so I could see right off them pigs had been poisoned. The good wife swore them pigs were happy as, well, pigs in shit. She said they even let them go to a nearby stream to have a wallow. It flows here through the forest on the right. Since we're here, you ought to go and take a look around there. Check how clear that spring really is. Még azt adnám, hogy az eső miatt lejönne rólunk a vér amúgy. All right, I'll see what's going on there. And I'm going to enjoy having a helper. At least for one day. Maybe I'll roll around in the grass here with Snorter and Dragonfly. Szép napot! Hello! Mit csinálni? Find the source of infection, ezt megnézzük előbb. Egy mézet. Munkámért egy kis méz. Kösz. Those pigs came here to drink. Where to now? I can smell something upstream. Sick! Hon vagy, kutyám? I'm too far from Ignatius. I should get back so he doesn't leave without me. Neki. Nem lehet vadászni. Here, Matt. Yeah. Search. Mit kell csinálni? Sick!
Megcsipott. Find the source of infection. De hát itt nem lehet semmit csinálni. Ez a kis terep, hát de itt mit lehet csinálni? Valaki érti ezt? Two pigs dying out of nowhere. Ignatius thinks there's a catch. The locals believe it's because of a curse of some sort, but the gravedigger reckons they were more likely poisoned. Maybe I'll find something suspicious. We've come to the second stop, a solitary farmhouse on the border. Both of the farmer's pigs had died here suddenly, and it's up to me to pack them in sacks, and az másik. Hát de itt mit lehet csinálni? Hello Ádám, hello. Jó, hát nem tudom. Igen, jó. Itt elmegyünk majd fürdeni egyet, az biztos? Jó, genyósak vagyunk. Egy jó disznó, az amúgy rohadt nehéz. Hogy cipeli? Azt rohadt. Szórakozóan. Yanking my pizzle. Az öreg az ezeket cipeli mindig? Hát ez mondjuk mi komoly. Oké, le egy gyúrva. Persze. Úgyhogy alapból van 180 kg rajtam, meg az inventarimban, ugye? Szavasz! Is this really worth it? Komoly viharganyó. Oh well. Jó lenne, tényleg lemosnám úgy a dzsuvát rólunk az eső legalább. Hát ilyen eső, hát úgy lemosná rólunk. IRL. Mi a mut? What now? De ezt nem értem még mindig amúgy. Megnézzem. Még egyszer, hát ha. Nem tudom, mit kéne itt. Igen.
Most tudom, mit kéne keressek. Tudom, hogy mérget, tehát. Erre meg már nem jöhetek el, mert azt mondja, hogy már izé van. Hát én nem tudom, mit kéne itt keresni. Ne figyeljem a zónát, nem számít? Jó. És akkor az úgy jó meg van csinálva. Hopp. Ja, hogy ne figyeljem a zónát. Jó. Hát mondjuk azért ez... Azért ez akkor csinálhatott volna egy ilyen jelet ide, egy ilyen jó nagyot, vagy valamit. If I leave, Ignatius will go without me. Ja. Volt egy hülye amúgy. Igazából az ennyi, nem? Csak azt a hülyét akartam megnézni, mit akar. Dick. Hopp. És hol a szivárvány? Na. Nincsen. Szép idő lett. Napsütés. It really wasn't a curse. There are rotting carcasses in the water upstream from the watering spot. No wonder the pigs caught some disease. Well, what do you know? I was right. I'll give you a hand. It'd take you all night on your own. Elhoztuk azokat is, igen. Excuse me. Coming through. Get over here so we can carry on. What? I took care. Yeah. Nice work. Yeah, you'd eat that. But nicely in the cold. There's nothing wrong with it. Anyway, let's keep going. Seeing as how you don't obey me, you're surely horsing around. Jössz már. Bocs. So far it ain't that bad, eh? You Hát én don't nem have to tudom. take down no hanged man or bury an unbaptized child. Well, ever since I started working for the miller, all I did was carry sacks. The sack makers here in the region must live like kings. Of course, it could be a lot worse. I like having to carry sacks full of thistles. Now listen to me closely. You won't be carrying anything at the next farmstead. Instead, you'll have to make one carcass there. See, the work of a knacker ain't just about clearing away dead animals. Now and then you've got to put down some creature so it don't suffer. Or, like today, to put it down so everyone around it don't have to suffer. In this case, we're talking about a dog. Well, what can I do? But I doubt I'll feel good about it. That cur belongs to the greengrocer, Vizar. I've heard they're both pretty fierce. Don't draw too much attention to yourself at the farmstead. I'll give you some Aesop potion to drink first, and some meat and bane. Soak the meat with the poison and throw it to the dog.
He'd probably be locked in a pen somewhere. As soon as it's done, we'll disappear before anyone notices anything. I got paid well for it from the neighbors, so don't fuck it up for me. Kaják? Hail Mary, lazy bones. Pam pam parabam param pam pam pam. Nem tudom, mit tegyek ma ebédre. Nincs kajám itthon most, már elfogytam. Csinálni nem tudok, boltba nem megyek, mert streamelek. Tudom, mit kéne, vagy hát, majd kiderül. Kaját, azt a... Ádám, nélküled mi lenne velem? De jó. Igen, de azt már megcsináltuk. Egy ilyet csinálunk, aztán... Mit kellett bemártani? Mibe? Hol van? Ja, poisonnél kellene keresni. Apply. Hermit. You can't eat raw food. Én nem akarok. Én mert ez consumable spot, hülye. De nagy segítség vagy. Jó kened. Sakra! The dog isn't here. The door's open. Where did he run off to? Keressem meg. Barking. He's coming from over there. Ennél kell 4 szemes tált. Az komoly. Where'd you come from? Bonnie. Bonnie? What are you doing here? What are you doing here? The gravedigger wants me to poison that dog. Jesus! And are you going to do it? Well, what else can I do? You're the one who sent me to Ignatius. You just tactfully neglected to mention that when you and Zinnek were acting as his hands, you robbed half the houses in the county. Shit. It's all gone sour. This is all I have left to do before he takes me to the saltpeter pit. And couldn't you find the pit without that? Just take a look at that poor creature. I'd like to keep him in place of my poor dead sniffer. You surely know how to pick him. Your poor creature is terrorizing the whole area. It's not the animal's fault. When Zinnek and I were here last, I saw how old Vysarik treats him. He doesn't give him food, he abuses him. With a master like that, he won't last long. You wouldn't kill a dumb creature just because its master is a sick horseman, would you? Hát nem. Well, you don't have to convince me. Ever since the gravedigger told me to do it, I've been trying to figure out how to save that dog. If you want to take him, I won't stop you. You're a much better Christian than I thought you were.
I'll take him to the lair. We'll meet there. Hurry off now, before someone sees us together. Come on now, boy. You'll like it in the lair. Jó nagy dög. Ennyi? Szóval nem sokat, csak nem tudok ide rendelni, mert nem nagyon szoktam rendelni amúgy. Hát meg diétázunk most, úgyhogy rendelni nem könnyű olyan kaját, amit megeltek. De lehet ránézek azért majd. Ha egyszer benne valószínűleg elmennem valahol. It's taken care of. Taken care of? What do you mean? The dog is dead. So, can we go to the pit now? Dead, eh? And what are you so nervous about? Jaj. Well, it wasn't pleasant to watch. I did it exactly how you told me. I poisoned him. Oh, aye. And how did it go exactly? I dipped the meat in poison. He ate it and peacefully departed to doggy heaven. So, it all went how it should. I use a real strong mixture so the creatures don't suffer too much. He's done for, the beast. Finally. Let's go before we start looking suspicious. So this is it. This is the pit. Slowly, boy. Slowly. Have a bit of respect. Death always deserves respect, whether it's people or animals. Jó, nézzünk ki, Ganyó. I was expecting some huge hole in the ground. This is just some hollow. 3 piles of earth and that's it. 3 huge piles, you mean to say? True, it used to be one big pit. But then I found out when you pile up carcasses in smaller pits and throw some wet hay between them, it all rots better. And the better it rots, the more niter you'll have. Are you going to take some right away? I won't. I'll just tell Crazel where you have it. I don't know if he'll take something away. Maybe he'll just make his own pit according to your design. Now that would be a great honor. Well, I reckon I'm delaying the inevitable. I'll still have to taste it. You're going to taste it? It's the only way I can be certain it really is saltpeter. God's nails. And they say I'm disgusting. I've got a reward for you. Just so's you don't think old Ignatius and his even older nags is ungrateful riffraff. Take it as a thanks for your help. Maybe you'll take over my trade one day when I'm pushing up daisies myself. Gondolod? Jó lesz. Who knows? Maybe that'll really be my fate. I'll live at the cemetery, build piles of carcasses, and eat bread with saltpeter. Here's something that'll definitely come in handy if you ever need to go through all this again. Either with me or somewhere else. Thanks. Yeah, mit kaptam? Get to it. Necker's gloves. Mit csinál ez? Ennyi? This I have got to see. Jaj, gec. Taste. Azt is belástam a gödörbe. Hogy kell tésztálni? Look at me. I'm a lord's messenger to a taster of cadavers. Cold and salty. This must be it. Finom volt, de nem belegooglok. Na jó. Eljövünk Troszkovicsba, jó büdösen. Nézzük, mi van itt. Jó büdösek vagyunk. Hey fella, where are Szóval. the slot?
God be with you, noble sir. I'm Henry of Skalitz, and I serve the Lord of Lipa. Sir Kunesh of Belevitz. Poor as a church mouse, but a free man once again. A free man again? What happened to you, Kunesh? Ah, the greatest of misfortunes befell me. Figuring out this war is a job and a half. Aye. This feuding between the royal brothers is damn muddled, all right. Precisely. I gambled on Jobst over Sigismund a few years back. Only his Hungarian cavalry soon routed us, and I spent 2 years in captivity. You were held captive? What was it like? Hardly wondrous, I'll tell you that. But what irritated me most was being powerless to do anything. It's all those blasted Hungarians' fault. They can shove my silver up their arse and then lick it and kiss it for all I care. I totally agree. Sigismund is plundering the kingdom and torching the castles of lords loyal to King Wenceslas. What a bloody awful affair this war is. In my day, men would fight with honor and Igen. integrity. Magyarok. Stab each other in the back. My sentiments exactly, Sir Kunesh. Why, young man, I see you stand with Wenceslas, eh? I tell you, though, he's the one who dragged our land into this mess. How so? It was the Hungarians who captured you, wasn't it? Because I was a fool. But I've realized that the only competent king here is Sigismund. I disagree with you, sir. Sigismund is a scoundrel who will do our land no good. Again? That's what often happens in war. Still, for the good of the country, I'll side with Sigismund in the end, especially considering what a drunkard and fornicator that brother of his is. Wenceslas stands up for his people. Wenceslas can't even see the tip of his nose, and things are only getting worse. Sigismund's no king. He's nothing but a murderous thief. I challenge you to a duel, sir. What? You want to fight me? You're not a noble, but what do I care? Making you skip and jump will amuse me, whelp. Jaj. Hát a sapkád. Aha. Meg az nem szarozik. You've got some energy. Oszta. Ő tud dolgokat. Now that's what I call an open. De. Come on. Again. Fuck that. De hagyjam, hogy ilyeneket tud ő csinálni. Take that. Jó, nem jó. Like a pig holds a bone. Hopp. You win, young Azt, man. amit kapott a hülye. But things will only get worse. Mark my words. Wenceslas will do nothing but throw the land back into turmoil. Here's a few groschen to show you I'm a man of honor. Thank you. Itt lekombóztam a végén. Engem jó szétvert. Excuse me? What are you doing, you whistler? Ez komoly volt. Komoly volt. Oh, yeah. You silly doggy.
Na, tetszett a sapkája amúgy, de egyes húgyos. Ej, pedig amúgy tetszett. Jó nézett ki. Szerintem jobb lesz. Ó, van ilyen? Jéj! Van sarkantyú, minek a neve? Tudjátok. Komrád? No. Ez mi ez a betű? Igen jó. Én nem oda, állj meg, nem lehet megállni. Már nagyon dzsuvás vagyok, nem? Vagy annyira nem? Hát azért... Jó, mindegy. Mennyi mellékküldi van? Nem sok amúgy. Hát ez van most. Ezt nem tudom megcsinálni, ez gatya. Ez van. Ezt kaptam nemrég. Van ez a Riddle, de ez majd kell ez a város, vagy Castle. Ennyi. Már nagyon sok mindent megcsináltam. Nagyon álmos a karakterem, úgyhogy elmegyek pihenni. Engedj! Csak ott meg az armor első darabját? Még egyiket se. Nem tudok ilyeneket. Ja, itt nem lehet. Ó, jó. Hát jó, kell jönni. Mász már? Jó. Hát én még semmi ilyet. Hát én Castle-ben nem voltam még, vagy nem is Castle-ben van. A player. Maradhat. Jó lesz. Aha, hát én be nem tudtam még menni, vagy nem is tudom, hogy van ez. Oda éhes vagyok, ganyó. Ez megrohadt. Hát ez is megfog. Ez mérgezett, ezt kidobom, meg ne legyen véletlen. Pacon. Melyik?
Damaged armor. De mi? Melyik? Ja, simple hood. Azt a materiálsban lesz, vagy other? Az a Taylor's kit. Ja. Itt még ilyen sötét van. Ja, hát, hát. Doggy. Servus. Greetings, my friend. I found the place where we can harvest saltpeter. You just head out of Troskovitz towards Apollonia, carry on alongside the road, then head off it at the right spot. Only it's not a pit, it's 3 piles of earth. The gravedigger Ignatius drove me there himself. And is it the real stuff? Did you taste it? Yeah. And I hope I never have to do that again. Ugh. I think the experience has changed me forever. Oh, come on. You whine more than Zinnik. It's just commonplace salt. I was hoping it'd be closer. To go all the way to Apollonia. If I send 2 wagons, that should be enough. What should I do? That means I could mix a barrel and a half. Crazul, focus. What else do you need from me? Oh, sorry. What were you asking? About a reward? It's right here. Thanks. How's it going with the golem? Well, the whole thing is really appealing to a scholar of my field of interest and important for humanity. But certain circumstances have emerged which, unfortunately, move its creation somewhere further into the future. Wait, what do you mean? So there won't be any golem? Not for now. What about all the niter? The life essence? I admitted to myself it's maybe too much to take on, and I decided to go back to my roots. So the search for saltpeter was for nothing? Not at all. The saltpeter will help us create primordial matter. The origin. Chaos. Materia prima. God. Here we go again. As alchemical scholars, we actually have only one task before us. To penetrate the diaphanum and find out where it gets its disposition and power from. Only then will we understand the nature of the shadows. Eh? I'll explain it to you. Tell me then, what's the next task then, Crazul? From behind the closed gates of Trotsky come quiet whispers, carried by the wind, all the way here to me in the mill. Do you hear it too? No. Reckon my ears aren't that good. Scribe Erezim received a trunk from Prague, and in that trunk was... The document of Hermes Trismegistos? No, a book. And from an author more venerable than Hermes. It's thin, with a sand-colored cover, embossed. Ordinary at first glance, but the treasure's inside. You might say it's kind of an alchemical cookbook. So I'm gonna have to pick some locks again, eh? And in the castle, no less. I'd like to know how I'm supposed to get in there. Trotsky is shut tight. For some. The gates of Trotsky may appear to be closed to us, mere mortals. But why try to force your way in when there's a person they'll invite in themselves? What person? Hold on, we'll get to that. We've got the Samine wedding coming up. I can't wait to try out my new potion against drunkenness there. What about you? You still need to get there? Certainly. It's why I decided to work for you. Or have you forgotten? I hope your promise still stands. Of course it does. What do you take me for? Start getting ready. You've almost got a fine outfit, I see. But it still could be a lot better. Ad charisma tuendum. Say a prayer to St. Paul. Maybe he'll send you a few nice things from heaven. So you'll really get me into that wedding? Am I dreaming? No, you're not. But before you start celebrating, we won't be going by ourselves. We'll have company. Or, to be more exact, the 2 of us will be accompanying a certain person.
Me as a friend and host, and you as a bodyguard, loyal servant. Call it what you will. Aha. It'll be some female, right? Correct, but not just any female. A true lady will come to the wedding with us. Radiant as the morning star, refined as pure gold. All will be stunned by her beauty, and she'll be our lockpick that will find the weak spot in the gate to Trotsky. All it'll take is a little push, and clunk, the lock will open, and the book will be mine. What weak spot? The castle's weak spot is Chamberlain Ulrich, because he himself has a weakness for women. Of all the single damsels at the wedding, ours will be the most charming and irresistible for him. Noble or not, he's a mortal man, and he'll start to think with his male member. We will watch as he becomes feverish with lust. Soon he'll be begging to take our companion to Trotsky. He'll pretend his motives are pure, so she'll be more comfortable. And when the Chamberlain becomes insistent, you, as her personal bodyguard, will accept his offer. Naturally, he'll say you won't leave her side, so you can defend her honor. Once in Trotsky, Ulrich will do everything to get you to leave him alone with her. And that will be your chance. I can hardly believe that you, of all people, would come up with such a straightforward plan. Well, it's not all that straightforward. I admit there's a certain element here that makes everything more complicated. First, we have to find our gracious lady. Where do you want to find this lady? Here. Look, she doesn't have to be a lady per se. We just need a wench with a pretty face. We'll get her a nice dress, some perfume. She doesn't even have to speak. We'll do the talking. Could Bonnie do it? She could. The only hitch is everyone and his dog knows her face. Nobody with any sense would let her into the Sameen wedding. So some bathhouse wench would do? Aye, that should work. You can find lots of capable girls at the Zhelyaoff baths, including some who aren't so well known. It's true, Dorothy can be a bit unpleasant, but you'll be giving her an offer she can't refuse. Well, the last time I dealt with her getting your disguise washed, she was quite delightful. You'll tell her I'm offering enough groschen to buy 2 cows or a small cottage. That should soften her up. All right. I'll take care of it. Excellent. You're a talented, likable youngster, like Knight Roland of yore. I have complete faith in you. And don't forget, we're going to need to dress the girl up and make her smell nice so she comes across like a real lady. So, stop off at Troskowitz as well and get her a nice brocade dress and some long-lasting perfume. Mintha would be ideal. Where can I... Where do you think? The butcher's? Bartoshek. Why that? Because red is the color of love and passion. And rich Tyrolean brocade is just begging to be touched. Ulrich won't know. The dress is likely to be pretty expensive. Where can I find the perfume? Emmerich the apothecary might have something. They say he makes some perfume for his wife. Or ask Betty the innkeeper. She may be a god-awful battle axe, but a nice-smelling one. Or get hold of the recipe and make your own Mintha. As an alchemy apprentice, you should be able to manage. I'll be going. Once you've got everything ready for the wedding, there. Anyway, see you soon, my friend. So us? What's nothing much. I've traveled. I'm well, isn't it? It's. Take care. Na, megtanuljuk azt a kemet, amit kaptunk tőle.
doggy. Szintet is lépett egy-két dolgom? Nice. White light high. Na nézzük. Never surrender. If your health drops below 25. When your health drops... Red mist, amúgy ez jó. Ezt akartam, nem? Red mist. You make 35% less noise when sneaking. Mikor rodent, ez jó. People will forget the crimes you committed more quickly. Aha. Oké. Okay. Szavasz. Good day to you. I'd like. What is this? I'd like to find. I'd like. What is this? Fine. Good day. I'd like. What are you? I need. All right. Na, tanultunk. Troskovics. Megint te vagy az? Ez ember. Hans double-crossed me. How do you know? I found out by chance. It wasn't just me that fell for that tale of selling wares for a tidy profit in Germany. He'd take people to taverns, get all friendly with them, then take all their goods and vanish. How many people are we talking about? I know of at least 3. But it wouldn't surprise me if there wasn't a lot more of us. It happens all the time. Well, you should report him. They'll catch him and give him what for. It's already been done. He got caught with stolen goods somewhere. Then one thing led to another, and they found out he was involved in all sorts of dodgy business. Well, that's good, isn't it? I suppose so. But it made me realize how hard it is to trust anyone these days. Not everybody's out to get you. I hope you're not, at least. Sorry I mistook you for him. But you do look a lot alike. So, chances are you won't be seeing your money from Hans again, will you? I suppose not. Well, lesson learned at least. I'd like to take your pick. Ja. Kezdjük itt. The Lord be with you. What can you do? Szép napot, hello con. Let's make this. I heard you mix fine perfumes. I'm looking for Mintha, but I don't see any in your shop. Don't you know about the Semin wedding? Once innkeeper Betty got an invitation, she bought up all my supplies. You'll have to brew up your own. I'll be happy to sell you the recipe. Oké. Legyen hát minta perfum. Egyet kérek. Meg amúgy akkor kérek már egy ilyet is. Még egy perfume. Ezt nem tudom. Hát jó, annyi elég nekem. Mit adok el? Yahoo! Semmit. Ezt, mert ez 5 élete van. Élete. Nézd, van ilyen nem is. Meg ilyen nem.
let's talk about the... Ja, finally. Es war ein gutes Yeah, man. Na jó, ezt nekünk kell megcsinálni, mint kiderült. Nem para. Jaj, de... Books? Ja. No. Ja, akkor mehetünk craftolni. Azt a kurva. Jó étvágyat. Sólyú faszomat. Na, marigoldot is csinálunk. Hogy kell ezt csinálni? Azt mondja, hogy egy olyat. Aj, basszom. Nem rossz. Hangos és ijesztő. Ijesztő, ugye? Idézője. Beledobom, kétszer megforgatom. Jó, jussunk odáig. Tud a téből. És mi kell hozzá? Ez? Nem tudom, mi a jele ennek. Az víz? You will need water. Na jó. Akkor egy ilyet kell beledobni. Egyszer forgatok. Majd kétszer forgatok. Marigoldot ide rakok. Megkenjük. Belekenjük. Lehet, hogy itt túlforralom a vizet. Ezt nem is kellene forralni a marigoldot? Bliát. Szárontottuk akkor. Ja, mindegy, most már kijöntem. Akkor ez egy week, úgy lesz. Hát te beleszámolja, gondolom, hogy beleforraltam. Ja. Should I have boiled those nettles for a shorter time? Jó, az nekünk weekben is, jó, nem érdekes. Van ilyenünk. Ez nem kell most. Ez sem. Ez sem. Ezt is csinálunk majd, de most mind ez kell nekünk. Ha ez kicsit komolyabb, már ezért is kell használni ezt a valamit, amit nem használtam még. És rakjak 3 pitypangot, egy netölt, morzsoljak össze, és tegyem wine-ba. Wine. Marika? Te vagy már Marika? Mi a Marika? Egy, igen. Egy ilyen. Milyen Marika? Most nem tudom hirtelen. Mire kell Marika? Ez így mehet bele? Jó. Marigold lenne Marika? Ja, ezt megforgatjuk kétszer.
Aztán rakunk bele egy ilyet. Megforgatjuk, megpumpálunk ezen. Aztán... Ez mi ez a still amúgy? Help. Finish the potion by pouring, finish the potion by this thing. Ez hogy kell? Ilyet használok erre? Ja, hogy így, aha. Mondjuk ez kicsit érdekesen néz ki. Weak. I left that dandelion on the fire too long, I reckon. Aha. Pedig nem, de jó, vagy nem tudom. A vík az nem jó? Csináljak lassan még egyet? Aj. Hát a víket nem fogadja el amúgy. Valószínűleg nem fogadja el a víket. Akkor újra. Akkor föl fogom emelni majd. Nem emeltem föl, lehet az a problémája. Aztán marigold. Most jön a bilóz. Remélem ez így jó. Ilyeneket még nem, ilyen izét nem csináltam, még nagyon forralást, meg mit tudom én, ilyeneket. Ah, nice. Jó. Mesélj azt a Lion-t is. Hogy van ez? You will need spirits, 2 handcuff and 2 mint. De nincsen mintam? De nincs itt mint. De van mintam. Hol rakja? Most látjátok, amit én látok? Jó, vissza kicsit kilépünk az asztalból. Dik.
Ausenzen, mennyi FPS-en van? Hát balfővel látni kellene. Változó. Most 110 valamennyi full grafón. Itt kint meg 900. Hát jó. Na, ezt újra? Valami mintha nem lett volna jó. Nem rakta ki a mintet, vagy nem tudom. Aha, elbogos volt az előbb. Nem csinálok, hadd olvassam el. Azt mondja, a spiritbe kell rakni. Belerakunk egy sage-et. Ja nem, 2. Aztán 2 izét összekavarunk, azt kijöntjük, azt ennyi? Az semmi. Spiritbe. Spiritet nem használtam még. Mi az a spirit? Érdekes. Melyiket? Sage. Sprite. Csak kétszer. Jó, aztán a mint. Meg azért nem tudom, egy dish ide mit lehetne. Az ennyi? Jó. Na jó. Elég sokat csináltunk most itt. Nem akartam lovat hívni. Mit kell még? Ja, dress. Ó, az drága lesz. Szevasz! Good evening. What? Show me your work. Hogy lehet női dresszt venni, vagy ez mi? Ja, ez, aha, akkor ezt kell nekünk. Worried about the price. Finally, I hope you'll be satisfied. Ja. Kockázunk, mert itt már rég kockáztunk. Holnap tölték lesznek a dél parfümök. Persze. Így is van. Éjszagúak lesznek. XD. Lord be What's the late? nothing more, and I hope it stays. Kockáztató. Éha Gyula, hopp. Foglalt. Ágnes. Good evening. Do you need some?
Would you like to try? What game would you like? Ágnessel lehet játszani. De Ágnesnek nincs pénze. I hear you. What game would... Nice. Let's play. Ebből 2 is van. Ja, nem van 2. I'm seriously curious about you, lad. Na. Iha. Volt a legrosszabb, de legjobb se, de nem rossz amúgy, bőven jó. Oh, come on! Az 3-1-es? Nem, azt hittem. Well, that's no great. You didn't have much anyway. His mother said he'd been complaining he couldn't feel his left arm, and that he was seeing things. And he was dead. Telefonom van, pillanat, közben kockázunk. I'm gonna go somewhere else. Life in front of him. Next thing you know, being buried. You have to have a bit of sense and count the dice. Damn it! How you play dice? They're yours, lad. They're not going to believe me when I tell them back home. Good day. What happened? Did you forget to count? Don't drag it out. I want to play too, you know. Well, are we still playing?
Have you lost your mind? You're gonna lose everything. Na ne? Telefon volt. Itt megállunk. You might even win with that. Ja, sötét lettem úgy, hogy ma sötét van? Nem látok semmit. These ones here. What? Az baszt. That's how you have to play. Ez 1, 2, 3. Hát ez hogyos? Három, 4, 5, 6 az működik? Nem működik. Vonjunk tovább lassan. Így. Ki tekerte el az izót? Ja, az izzót. Vagy mi? Now I can die in peace. I've truly seen everything. Az iszó az egy fájl. Fajta. My God! I'm done. Let's liven it up a bit. Azt a betyár mindenit. It's a good thing you don't throw like that all the time. Mondjuk neki is van egy komolyabb köre azért, nem, ez nem olyan rossz. Jó, hogyos. Lehet, hogy van olyan, igen. Rémlik talán valami, nem tudom, pont így van-e írva, de lehet. Let it be now. I want to play too, you know. Nem látok semmit amúgy, már olyan sötét van. Na, hadd nyerjek, azt menjünk, már olyan sötét van. Emberünk most becsalja amúgy. Álljál már meg! Gát. Ez hányas? Nem látok. Timontus, atyaig. Ez 2-es? 5-ös, 3-as, 4-es? 1, 2, 3, 4, 5. GG. My God, what a fuck up again. Why did I even wager it? Ez elég szép ők, semmit nem látok. Na jó. Ide jövünk, és hát aludnunk kéne valahol. Még tudok itt aludni amúgy. Ingyen. Poénból. Van egy házam. XD. Ezekben lockpickeltem, nem? Könnyebben bejutok, más nem kell fölmásznom. Nincs itt senki, ez üres. Tudok sütni, nincs mit. Food. Ezek megrohadtak. Ez a sajt ez lehet nem olyan jó nekünk, igen, nem baj. Csak kapcsoljak villanyt, lol. Mi? Levegő nem bandita.
Jarda. Hey? Greetings to you. Jó, van, ma greetings a főlöksz. What have we here? Hey! Do you want something from me? Pay homage and tribute. Who to? You? To our hero here. The all-conquering warrior. The meanest, toughest slugger around. Jussam azt. The one and only Yarda the Great. Add üssem már ki. They call this fellow what? The toughest slugger? I'm not convinced. You don't believe me? Then you'll have to fight it out. Fair and square. Get ready to put him up. Jó. Come on then. Come on, Yarda. Gyere, Jorda. Fucking hell. Right. Kick his arse. Kick his arse. Elfáradtam. Batter that wretch. Ezt ilyen komi van. That's impossible. There's no way a milksop like you could take down Yarda. And yet I'm the one still standing on my feet. You must be some kind of warlock. Warlock. There's no other explanation. I'm no warlock. I've just had my fair share of fighting. Are you a battle-scarred warrior, then? You could put it that way. You know what that means? Yarda the Great has just pulled off the fight of his life. No. Yarda the Great is sprawled in the mud over there. But he went toe-to-toe with a war veteran, hardened in 1,000 battles. And you taught him everything you know. Yarda will be invincible now. What? That doesn't make any... Right. Whatever. We've got a thief here. Jardát lepucolom. Meg téged is, te idióta. Mercy, spare me. I'm not gonna just let you leave. I surrender. Let me go. Give me everything you have, and I'll let you go. All right, easy now. Just let me go and I'll give you everything. You promised to free me, now keep your word. Erre ide. Fucker! Now you're gonna die! Te miért tudsz így verekedni? Na. Szavaztok. Hülyék. De majd izé, nem? Majd Jarda meg mit tudom én, Jarda, nem Jarda, hát persze. Keménykedik, arcoskodik, aztán még ő akar kijönni jól belőle, hát nem, biztos, hogy nem. Ja, hogy az ilyen head protection-os. Ez ennyivel jobb. Karizma. Ez rengeteg karizma. Ilyen izém nincs, szemnéztem. Ja, de van 3 perk pontom is van. Thievery, már megint. You can tell which stolen items are considered stolen location.
Igen, the red hand, igen. Ez whatever amúgy. If a guard searches you, whatever, your lockpicks will more durable and last longer. Azt mondom, hogy nem rossz, fel in a time collection. Ja, igen, ez is jó, ez jöhet. Combat. Ez jó. Ez whatever, mondjuk nem olyan rossz, de... Legyen ez amúgy, ez jó. Többen vannak, akkor én is többet sebzek. Legyen ez, szavaztok, jó napot kívánok! What'll it be? Crazel has an offer for you. That old goat always sends you whenever he needs something. What does he want this time? Ja, Bergöl és Atlas közkövetés. Hello. He's looking for a girl for the Samin wedding. What, for himself? No. He needs her to pose as a lady. A lady? You mean a noblewoman? Something like that. Well, I don't know if any of my girls could pull it off. They can't even eat like a noble with cutlery. That won't be a problem. She won't even have to say much. That sounds a bit odd, but all right. How much is he offering? He says he can offer enough groschen for you to buy 2 cows. Or a small cottage. It's quite a lot for our usual services. And that's not all. Your girl will also get a beautiful red dress made of Tyrolean brocade and a perfume called Minta. Nobody will be able to resist her. I've already got everything. Just say the word. That sounds nice and all, but something's fishy. Out with it, lad. Who does Crazel really want the girl for? For the Chamberlain. For Ulrich? You know what? I'm tired of this. Let's go and see what the girls have to say. They'll tell you about what they've been through with the Master Chamberlain. Girls, come here. Right, girls. We have a messenger here from Goodman Crazel. Tell us what you wanted to ask. Well, it's about the Master Chamberlain. He's looking for a girl for the Semine wedding. God, anything but that. Dorothy, I actually have a lot of work to do, and... Well, who wants to go first? Anna. What should I say? What should she say, Tell me, why don't you want anything to do with the Chamberlain? Well, the Lord Chamberlain invited me to Trotsky, and the girls warned me that it would be different to what I was used to. So I asked him if I should take a different soap or something. Or does the Master Chamberlain not like silk? Or if his bed is hard and my back will hurt. If only. But they said I'd have to do things that... How'd you put it? Things they haven't even thought of in hell. I thought the Master Chamberlain might be of a different religion, and that fucking a Christian girl would be a sin. But he believes in the same God as the rest of us. Which makes it all the worse. Then I thought maybe he was cruel to the girls, but I hear that's not the case either. It's not what he wants to do to us that's against God. But what he wants us to do to him. I thought he had leprosy. Tell the girls how much Crazel is offering.
Enough that you'll be able to buy a small cottage. Or 2 cows. Not bad, eh? Well, is anyone willing to go with the Chamberlain? Not even for a golden goose. I'd rather be celibate. I thought he had leprosy. Aye, but it's a tidy sum. I reckon I'll have to choose one of you myself. Dorothy, I swear Hát nem that vallásos dolog ez. I'm not going anywhere. You can't make me. Dorothy, I'll scrub all the tubs here for the rest of my life. I swear. All of them. Every day. I'll do that too. And I'll even take care of the outhouses. Girls, come now. I'll go then. If I can handle it a second time, it'll be a miracle. And maybe they'll even make me a saint. No, you can't. Dorothy, please don't make her do that again. Dorothy, for the love of God. Calm down, girls. Don't worry. I'll never send you to the Chamberlain again. I just wanted to show Crazel's lackey here what you've been keeping from me for so long. Christ almighty. I was starting to accept my fate. God in heaven. I feel filthy just thinking about it. I'd like to jump in a bath. So, in case you didn't get the message, lad, no girl from Gelioff is going with the Chamberlain. All right. What am I supposed to do now? Do what you like. We've said our piece. Go and find some heathen girl. A harlot like that came here recently, asking for work. She was from them nomads. Aye, I remember her. Nose in the air, talking fancy like some scholar. She introduced herself as Enneline of Winterthur, like she was some noblewoman. I didn't trust her for a moment. She was pretty, though. There's no denying that. I wanted to give her a chance, but she asked for so much coin. I thought I must be hearing things. Try asking after her in the camp. Maybe she's got a stronger stomach than my girls. Poor thing. I'll pray for her. Well, thank you. Greetings. Good day. Ez komoly genyó. Fű, mi lehet ez? Mi? Chamberlain. Komoly ember lehet megint. Zsuás vagyok? Hát, ahogy egy kicsit zsuás vagyok. Hello, hölgyek! Jó napunk! Még tud nekem tanítani valamit? Át is öltöztél. Ez kom. Veled nem tudok beszélni? De mindent megtanultam. Lehet. Hát akkor... Te ne zárd rám az ajtót. Akkor viszont... Kivel kell beszélnem? Itt te? Mekkora kört megyünk. Stop and fight. Itt van egy camp. Genyó. Sick! I've been waiting for you! Igen. Fucking mutt! Ez a nagy háború? Ti nem vagytok amikor banditák, csak mondom. Dik ezek, mi van ezekkel? Dead. Hát ez? Nem zavar, hogy szétnyírok mindenkit? Huh? Dead. Medium lockpick.
Ah. Nem volt egyszerűen jó. Kire morogsz? Mire morogsz? Haló? Te még élsz? I'll rip you to shreds, you scum! Come here! Te rámorogsz. Everyone, get over here! Everyone. Enough! Enough hát. Banditáknak nincs enough. Enough. Egyre több karizmát ad. Az maradhat nálam. Nyaklánc szemüveg helyett. Nekem a szemüveg az jobban tetszik. Jó lesz. Assassino! Find Annaline. Annaline. I hear there's an Enelin living here with you. Where can I find her? I'll be with you, good sir. What the fuck? Mondjuk, hát ha ő belebeszélek, gondolom kéne előtte. Ami fürdés, vagy valami. Lehet ilyet? Táves Baktáló, asszonyom, jó napot. What would you like? Do you have any work? You bet I do. Think you will help us, won't you? You already helped us once. The voivode's life is at stake. They want to kill him. Megint ez a hülye. What? Who wants to kill him? Jagalokos. Someone put a curse on my voivode. At night, it takes sleep away from him. Eats away the skin on his hands. Even the horses are spooked when the voivode so much as walks by. Curse? That sounds more like a job for you. All I can do is pull teeth. I can't help him. But you can, Devleskero Manush. And I'll tell you how. You know what sooth water is? Sooth water? Some kind of healing potion? Almost. A ward to protect against magic. Take 3 lumps of coal, 3 breadcrumbs, and 3 pinches of salt and put them in water. Such water will lift even the worst of curses from those who wash in it. So you know what to do. Fine. Then pour the water on a dung heap, and the curse is gone. Why would I get rid of it when I can use it? What good is such cursed water?
It's good for you, Miromanush. You'll forge Karo, a saber for the voivod. Make it tough, sharp, and dangerous like him. And then you'll quench the saber in the cursed water. I think I could do that. The curse in the saber must then gain strength to protect the voivod, and only harm those who wish him ill. It must taste blood before the voivod takes the saber in his hand. But it all depends on whose blood it is. You don't expect me to go and kill a man, right? Devlale, no! I could cut off the head of a chicken or something. That should do, right? A chicken doesn't have much blood in it, but a dog, that might do. Rikon. You can kill one. There were some running around down below the camp. Dirty, foul beasts. No one will miss them. I don't know. I still don't like it. How do you mean? What don't you like? Did you want the job? You did, and we'll pay you well. You have my word. Okay. All right then. Mishtores, but first forge the saber. And here's your... Forge the szébőre. De milyen szébőre? Kaptam hozzá valami receptet, vagy valamit? Forge the szébőr. She gave me salt water in which I'm supposed to quench the saber so that I can transfer the curse. Genyó. Aranka? Ez nem is aranka. I just got her. I hear it. She is calming our horse. Follow the smell. But Bacht. Szóval voivod. Távez baktaló. About that... Have you forged it yet? I'm working on it. So what? Dik. Aranka, szeretlek. I'll have a look. Csengő Zolival megcsaltál. Hát el lehet adni ilyeneket, nem? Igen. Copper plate. Nothing to your liking, sir. Gyere, várjál, nem tudom mit. Na, én nem ezt akartam. What are you here? Trédelni akarok, de nem. Itt akarom megnézni, milyen receptek vannak itt még. Bane poison, applying to weapons. Ja, nem, cold drones. Bowman. Ne szart meg vagyok. Nighthawk potion, az jó. Sztármat megveszem amúgy. Vagy? Bane, az nem kell. A word about the prop. How's it? Well, Mr. Sgadjo, I agree. Mr. Sgadjo. Sem. Jó lesz. Na, Good afternoon. Szavasz. How's bit? What? Wrong? Is there any... Indeed. Ja? I have the feeling you're not like the other. You speak Ezt like... beszéltük már ezt amúgy. I don't know. You must... I'm sorry. Shane. How's it? Fortunate. Was must if and those. Érdekes. Kell lehetne adni, amiket... Ja, lónál van mindenem, mi? I hope... You find what you're looking for. Basszus.
time. Good. Was wünschst du? I'll have a... Mennyi pénzem a 290? Az lehet, nem lesz elég. Bár ahogy nézem, de... Let's talk about... I was glad to be of help. Na, meg kéne mosnom a fejem. Hol lehet? Itt? Csak nem kezd el vetközni. Miu. Hol megyek? Távezbaktalom. Szevasz. Good afternoon, sir. Any news about Marika? I never saw Marika so happy. Thank you, Henry. Mi ismerjük egymást. Are you Mistress Eneline of Winterthur? Winterthur, Lyon, Vienna. It doesn't matter. What do you want? I'm Henry. I was sent by Miller Crazy. Te ismert téged. We have a job offer for you. Huh. How did you find out about me? At the Zhelyov Baths. They said you asked about a job there. I realized straight away it was a bad idea. What a pit. That cow who runs the place almost fainted when I talked about coin. If she had any idea my real value is 10 times higher. But be that as it may, what's the job? To go to the Semine wedding with us. As a companion. A wedding, you say? The last time I was at a wedding was in Nevers, France. I had to sing there. I'd like to avoid that this time. You don't have to sing. Or even say much. All you have to do is behave like a lady. Behave like a lady? Do you mind? I am one. Or hadn't you noticed? Sorry. I didn't mean it like that. All right then. How much? Crazel's offering enough to buy a little cottage. Ha! A cottage? I was offered an estate for my services in Antwerp, and a 30-foot gondola in Venice. Although this is only Trotsky after all, I can't expect too much in this backwater. All right then, I'll do it. But first, tell me this. What can I expect at this Semine? Instead of singing, you'll be able to dance. Lovely. And what else? Well, the stables in Semine are renowned. The groom will certainly show you the finest horses they have. They might even let you mount one. Tempting. Tempting. And what else? Most itt mi a... Mit tudom én? I even hear Lord Otto von Berghoff will be there. The Lord of Trotsky. Someone will surely introduce you to him. Well, and wherever von Berghoff goes, he's followed by the second most important man in the domain. The Chamberlain of Trotsky, Sir Ulrich von Schaumburg. The Chamberlain. As in the castle caretaker. Hey. I'm not interested in some little clerk. You should be. He's the one Crazel wants you to pay attention to at the wedding. Pay attention? How? Well, you simply have to seduce him. I beg your pardon. Do you take me for some cheap whore? A harem girl? A brothel wench? A bathhouse hussy? That's the plan. And Silence! I am Eneline, a companion, a courtesan. I am courted by gentlemen vying for my favor. I have been a concubine in Krakow, a mistress in Venice, and a gentleman's companion in Basel. My name is known in Brandenburg, Marseille, and Malopolska. I have fulfilled the wildest wishes of the most important commanders of Sigismund's army. Until he stopped paying,
The ginger bastard. I'll do my work the way I see fit. Got that? All right. Got it. I should hope so. So, to the point. What do you want from the Chamberlain? Egyszer minden van. It's mainly about a book we need to borrow from Trotsky. And the way to get it leads right through the Chamberlain and his quarters. And maybe through his bed. I don't know the exact details. Crazer will tell you himself. So, common theft. That's a bit of a disappointment. I've played a part in assassinations and rebellions, and now I'm reduced to this, helping to steal a book. But why not? I expect it won't be anything too complicated, and the coin is certainly worth it. Not so fast. It won't be that easy with the Chamberlain. Why do you think that? Ja. Mindegy. It doesn't matter. It most certainly does matter. If I'm going to do a good job, I need to know all the details. Just so you know, Crazel originally wanted to take a bathhouse wench to the wedding. But the girls said they didn't want anything to do with him because of his special tastes. I asked them what's behind it, and, well, some wanted to vomit after meeting him. Others said they started considering the convent. Poor girls. Here in the arse end of the world, girls are no doubt used to just lying on their backs and staring up at the ceiling. Well, it seems it's not about what Chamberlain Schaumburg did to them, but what he wanted them to do to him. I knew a Schaumburg from Nuremberg, and he was a hermaphrodite. He had both, things. A respected person, a member of the town council. It can catch you off guard, because you don't know what you're getting into. Maybe it's also the case with the local bathwenchers. But I don't want to make fun of the girls. Not everyone wants to try new tricks, if you know what I mean. I must say, I'm quite curious about the Chamberlain now. You're taking it bravely. Believe me, it takes a lot to shock me. I'm not easily frightened, and just in case, there's this potion I carry around. A couple of drops and the Chamberlain will sleep like a log. Except I've run out of wine. I should have some at hand, just to be sure. I can find some wine for you. I'd manage somehow, but I won't complain if you see to it for me. There's one more thing, though. I don't think anyone will believe I'm a lady in these old rags. Oh, mindenem. Don't worry about that. Crazel told me to get hold of a dress and some perfume for you. What dress? A red one. Tyrolean brocade. Brocade. I like it. Crazel clearly knows what he's doing. I've got hold of the dress for you already. Clever boy. I can't wait. Are you going to the wedding as well? As your bodyguard. Well, well. Don't you look nice? With a bodyguard looking like that, I'd have to shine like a gem as well. And as for that perfume, it ought to be one that lasts a long time. Crazel suggested Minter. I'll take his word for it. I've already got it for you. Come on then, show me. About the things for the wedding. Yes. I brought you some wine. Fine wine. Oh, you remembered. Thank you. Remembered, ugye? Remembered. Hát csak nem fejtettem egy 10 szeketet az életemből. Ezt kaptál parfümöt is. Minta. Egyet kapsz. My God! It smells just like the yellow headband I wore in Pisa. Pisába? It brings back memories. Sárga pisa? I'll have a dress for you. What do you think? My, oh my. That is very pretty. Fine handiwork. I'd tidy up the seams a bit, but so be it. We're not in a city, let alone Innsbruck. Thanks. I've brought you everything you asked for. Are you ready to leave for Semi? I am. Once you're ready, just say the word. Can we go to Semi now? God have mercy, boy. Wearing armour? To a wedding? Are you out of your mind? You don't understand, woman.
What if something happens? Look, take it off now, or I won't go anywhere with you. Kec. Valami szép ruhát kell vegyek? Magamnak is. Ej. Ez, de... Figyelj. Arról volt szó a párbeszédben, hogy ugye adott neki piros ruhát, ő meg rám nézett, és ugye mondta, hogy ennyire egy csillogós ármorban, amiben én vagyok, is úgy kell kinéznie, mint valami, mit tudom én, milyen asszony. Vagy most meg az a baj, hogy ármorban vagyok. Nők. Mi a fasz? Na, hát akkor... ez itt mi ennyi minden? Azt mindent. Akkor mehetek venni izét, I guess. Ruhát magamnak. Itt összeadtak nő. Hey, fellow. Szava fela. I'll be glad to... That's precisely what young Petsker... I'll be more than... No worries, I'm Bohush. Not that it's... Ezt már beszélgettünk ilyet. You say you're good at wrestling? Oh, yeah. Well, You're on. Gyere. Azt a... Not like that for fun. Na kapod, hülye. Christ. You still You still haven't had enough. Hoppá. Hoppá. Fuck you. Nem. Try it again. Jól bírja. Hello, balog. Mi van izém? Nálamban valami kombó. 0/8. Ah. You still haven't. Fuck, that was well fought. Here's your. nice fight. 80? Na hát így kell ingyen pénzt szerezni. Helyes vagyok. Nézd már, te is kapsz egyet. Kicsit már el van rohadva. Amúgy még nincs, csak már kezd el rohadni. Egy égenyó. Jó volt? Na, lett pénz ruhára. What are you here? I'd like a set of clothes for the wedding. You've come to the right place. I'm sure you'll find something you like, and when you change into it, I'll tell you right away if it's appropriate for the wedding. I know what I'm talking about. I'm invited too. I sewed clothes for the groom. I'll have a look. Mit kell nézni itt? Gondolom ezt kell nézni, meg a karizmát. Legyek full kékbe? Van ilyen is? Mi a különbség?
Csaj pirosban lesz, legyek én itt. Én nem akarok pirosban lenni. Mi a legdrágább? És miért az a legdrágább? Az a legdrágább. Elegant, fashionable hat. Jó lesz. Hat, aztán van hood. Kell ilyen is? Fighter, ez nem ilyen nem kell, nem? Body. A bodyban melyik a legdrágább? Combat. Protection. Akarok én bohóc lenni, igen jó. Ennyi mindent. Ide jönnek. Hogy kell húd is? Ez mínusz 25 karizma? Oh fuck. Nem kell húd. Sapka lesz. Hopp, cap. Noble. Ezeknél nincs Noble. Ezeknél. Ez a 17-es a legjobb karizma. Mondjuk ez nagyon izé. Ez mit jelent ez a szó amúgy pontosan? Tudja valaki? Conspi... Ja, feltűnő. De akkor az a jó, nem? Hogyha feltűnő vagyok. Ez a legjobb. Nincs kékbe ilyen feltűnős. Van ilyen? Fitted code. Kéket adjál nekem. Nem csinál semmit, nem?
Akkor nem ez kell. Ezek közül kell valami? Vagy... Lehet egy kis piros is. Jó, van egy kis piros is. I'd like to discuss the price. Very well. Hát, már akkor el lesz foglalva az ember. Do we have a deal? That's almost... I'm glad you found... Na, akkor a sárga lesz. El tudnék venni föl ilyet, mi? Azt figyeld. Cipőt nem vettem. What you were looking for, sir? Hogy nézel ki? Olyan sapka. Kéne egy cipő. How can I... What do you have? Árulsz cipőt? Nem is árul cipőt. Ja, vannak cipőim elrakva. Aranka, szeretlek. És látom, hogy néz neki. Mondjuk ez amúgy, ilyen. Hűha. Ja, igen. Ilyenek meg vannak. Pouchom is van. Pouch még nincs elrakva. Van pouchom. Meg ezt még kérem. What about the price? What would you... Look, I hope you'll be... Igen. Hát ide valami. Jó lesz. Újra cipőz. Na így mehetek el? Take care. What do you think? Can I wear this to the wedding? Magnificent. I couldn't have picked a better outfit myself. Hát persze, hogy nem. I think you're ready to dazzle them all. Excuse me? Loads of people have... You haven't... Sorry, even so... Jó. Hát igen, azért ez... Nem rossz. Na, mi ez a 66 000 quest itt amúgy? Menjünk ide. Vagy csaje. Csak elmentjük, nem? Nem tudom. Greetings. Can we go to Samin now? That wasn't too hard, was it? It suits you. You won't look out of place now. Good to hear. Should we go? Reputation lost. I'll get washed and dressed, then we can go. Nem tetszett neki. Welcome, Miller. Who are your companions? Who do you think? More guests. Crazo, my friend. So you've arrived.
And you're bringing company? Sir, allow me to introduce Miss Kvyetta from Kolin. She's an acquaintance of mine. That is, I knew her parents. They were burghers. I was passing by, and Miller Crazel was kind enough to ask me to accompany him. I hope you don't mind. Not at all. I wouldn't turn away a visitor from so far away. Lord Sameen, why didn't you tell me you were expecting a lovely lady? I'm just as surprised as you are. This is Goodwife Kvyetta. Miss Kvyetta, from Colleen. It's an honor, Master Chamberlain. And what brings you here, Henry? I'm escorting Miss Kvyetta here. I asked Henry to chaperone Miss Kvyetta. She doesn't know anyone here, so I didn't want to leave her alone. The services of your lad will not be required. I'll be happy to take care of Miss Kvyetta. Of course, only if she wants to. It would be an honor, Master Chamberlain. You can leave, boy. But, Master Chamberlain, you wouldn't just send Henry off, would you? There's plenty of food and drink, and my door is always open for Henry. Thank you. What about Lord von Berghoff? Has he arrived yet? I'd love to meet him. The Royal Chamberlain is certainly not Igen, interested ehhez in most the egy... likes of you, boy. Well, he hasn't arrived yet anyway. I'm sure he'll come. You don't have to worry, sir. I hope so. We can't hold off the Izé, ceremony until evening. mi ez? Na, esküvő. Plenty of daylight left. At least you can get rid of those flea-ridden beggars by the gate in the meantime. What? They're back? Tuma! Didn't I tell you to chase them away? I drove them off, but they came back. Close the gate so the guests don't see them. They must be gone by the time Lord von Berghoff arrives. Every last one, you hear? Oh dear, oh dear. Why so angry, sir? You seem a little jumpy. Surely not because of Sir Otto. Of course it's because of him. Ez úrik, ez egy makinak tűnik, igen. Disgrace. What if he turns up at the gate and leaves? I know he's capable of that. Is there anything I can do to help? Thanks, but I can't ask that of you. What kind of host would that make me? If the boy offers voluntarily, you shouldn't turn him down. If he proves himself, perhaps we can introduce him to Lord von Berghoff as a reward. If that's what he wants. I promise I won't bring shame on you. We'll see. I've got to make some arrangements with the cook, but come and see me later. In the meantime, you can introduce yourself to the bailiff's son, Svatopluk, over there. You're the same age, so I think you'll get along just fine. See now, Henry? I'm sure he could point you out some pretty lasses. There's plenty of other entertainment, too. Bailiff Thrush is holding a dice tournament. Azt nyerem. Captain Gnarly a dueling contest. Azt is. In short, a proper wedding. Minden nyerek. Eat and drink to your heart's content. Rejoice! It's a big day for Sameen. One more thing, sir. What else? Did I forget something? They're, weapons. Yes, of course. Please leave your weapons with Tuma. You surely understand it's for security. Na. Ja, jövök. Hozok kaját. Ja.
Na. Voltam kalózos körökre osztott misodát, az jó volt? Egynek nem rossz amúgy. Teljesen okés. Nem tűnik nagyon hosszú játéknak. Nem tudom mennyibe kerül. De egynek amúgy nem rossz. Oké. No. Hogy megkajáljak? Kajáljunk meg, azt mondom. Majd idehoztam, nem? Nézzünk addig kajás videót. Mit nézünk? Tudom, mit nézünk. Ezt. 기사님한테 얼큰한 분식 같은 건 없을까요? 라고 이제 여쭤봤는데 Here is real food. I think it's good food. Yeah. So maybe delicious. Azt, ami hangos volt az szürcsölés. Mr. Hello. 나전 피노. Nagyon finom. Very finom. 안녕하세요, 여러분. 아, 제가 진짜. 오늘은 부다페스트에 지금 온 지 한 일주일을 넘었어요. 일주일이 넘었는데 막 고기, 막 튀김류 이런 좀 기름진 음식들만 많이 먹다 보니까 약간 이렇게 좀 시원하고 얼큰한 게 엄청 땡기더라고요. 그래서 이제 제가 기사님한테 얼큰한 뭐 분식 같은 건 없을까요? 라고 이제 여쭤봤는데 라멘, 만두, 카레 뭐 이런 것도 있고 아무튼 한식 입맛에 되게 잘 맞더라고요. 저번에 맛있게 먹었는데 그때 메뉴는 다른 메뉴 많이 못 먹어봐가지고 오늘은 진짜 이것저것 다 먹어보러 찾아왔어요. 아무튼 가보겠습니다. 근데 여기도 이렇게 산타 할아버지 있네. 이제 선생님께서 진짜 너무 좋으시거든요. 진짜 엄청 친절하시고 너무 막 엄청 웃으시고 하셔가지고 섭외도 아주 잘 됐습니다. 헬로. 메뉴가 돈코츠도 있고 이거 한 돈코츠 하나랑 그리고 비프 누들도 하나 시키고 일단은 식으니까 조금씩 시켜 먹을게요. 면이라서. 그리고 this one, okay, this one, and this one, and this What? one, and this one, and 미쳤나? 야. 면이라서. 그리고 this one. Okay, this one and this one and this one and this one and Nem akart fölírni, mit kér? Hát ez sok minden. that's all. Okay. Thank you. Ez a hely, ez nem tűnik olyan rossznak amúgy hirtelen. Jól néznek ki egészen a cuccok.
땡큐. 땡큐. 아, 땡큐. 아니 여기가 양이 진짜 많아요. 이게 그릇이 되게 큰 그릇이거든요. 엄청 많지 않아요? Az tényleg jó nagy dög, de az egyet megesz, az annyi volt. Hát ha megeszed. 고기 막 이런 거 계속 먹었는데 너무 먹고 싶었어. Meg se bírna menni most szerintem. 맛있다. 느끼한 국물이 아니라 진짜 짭짤하면서 맛있는 국물이에요. Ázsiában ez máshogy van, igen. Én amúgy Ázsiában nem láttam még szerintem egy hasonló kanalat sem, mint amit Európában vagy Amerikában bárhol használnak máshol. 진짜 호불호가 이게 아예 없을 맛인 게 시판 육수 같은 그 맛 있잖아요. 그걸 되게 잘 Mindig valami 넣어서 lapát 되게 jellegű 맛있게 valami. 하는 맛이에요. Vagy ilyen fakanál, vagy nem tudom. 헝가리에서 처음에 음식 진짜 맛있거든요. 한 5일, 일주일 차에 딱 이거 먹으러 오면요. 진짜 거의 먹고 나서 기억을 잃을 수도 있어요. 내가 뭘 먹었지? Azt mondja, hogy Magyarországon finomak a kaják. Ez semmi köze, amit most teszik, de Magyarországhoz, de annyi, hogy Magyarországon van az étterem. 계란이 그냥 일반 반숙인 것도 그렇고 막 완전 그 전문점에 가서 먹는 그런 맛이 아니라 진짜 그럼 누구나 진짜 맛있게 먹을 수 있는. Amúgy ez jónak tűnik ez a rész amúgy. Ha van ez, mit mondott? Megnézem. Még lesz neki ennyi? 이거는 국물 좀 이따 먹고 이 면, 이 볶음면이 진짜 맵거든요. 약간 마라 매운맛? 저 너무 맛있게 먹어가지고 이게 진짜 맛있는데 많이 매워요. 마라 불닭볶음면? 그런 맛인 것 같은데 되게 중독성 있어요. Megnézem, majd kíváncsi vagyok. Thank you. 와 맵다. Ezek jók. Ezeket szeretem, ezeket a dumplingokat. 여기도 와가지고 제가 밥을 진짜 못 먹었어요. 이 밥, 쌀밥을. 그래서 이 밥이 얼마나 먹고 싶은지 몰라요, 진짜. Nehéz rizset találni Magyarországon. 맛있네. 약간 소불고기 덮밥을 이제 돼지로 한 느낌? 맛있다. Ura. 우육탕. 이게 기사님이 맨날 먹는 거죠. 기사님께서 여기 오시면 이거를 거의 이것만 많이 드신다고 하시는데 우육면. 기사님 여기 계속 왔다 갔다 할 때마다 저기 진짜 맛있다고, 저기 진짜 맛있다고 몇 번을 얘기하셨거든요. 그래서 진짜 너무 궁금해가지고 입맛이 그래도 좀 다르지 않을까 하고서 왔는데 진짜 완전 한국인 입맛이에요. 진짜 이게 다 입맛이 다 똑같다는 게 너무 신기하네. Hát én megettem egy ilyen kis húst, egy borsó meg ilyenek. Tele vagyok, ez meg izé. egész asztal annyi, mit tudom én mit teszik. 너무 맛있는 거예요. 그래서 다른 고기 만두도 시켜보고 싶어서 다 시켰어요. 기사님의 원픽 우육면 국물부터.
오, 이거 진짜 우리나라에서 먹는 우육면 맛이야. 완전. Osta. 분식집을 추천해달라고 말씀드렸지만 이 정도면 분식집 아닌가. 만두도 있고 그리고 심지어 여기 셀프바도 있어요. 헝가리 분식집. 이거 약간 샤오롱바오처럼 안에 육즙이 엄청 뜨겁게 팍 나오거든요. 응? 보셨어요? 육즙 나오는 거? 와. Na jó, hozok kávét, kiviszem a kávésökrét, meg a tányért, azt ugye. 향에 민감하신 분들은 치킨 만두 드시면 될 것 같고 육즙 막 팍팍 나오는 거 먹고 싶다 하시는 분들은 돼지고기. 소고기 만두도 한번 먹어봐야겠다. 셋 다 너무 맛있는데? 와우. 아니 저기서 지금 짜장면 먹고 있는데 그렇게 맛있다고. 남은 거 있어? 맛 좀 보자. 다 먹고 양념 남아서 다른 면으로 시켜. 아 그래? 아이씨. 음. 아니 어떻게 치킨 고기도 이렇게 육즙이 많이 나오지? 이것도 진짜 맛있어요. 빨리 먹어야 돼. 하우츠. 맛있다. 뭐가 네 갠데요? 빠이. Nagyon jó. 파워를 하나 더 추가했습니다. Ez rengeteget tud enni. Ez... Bár elvileg ilyen több órán keresztül, de hát akkor is. Ez, igen. Na jó van, annak nagyon jó elvészetet kívánok továbbra is. Jaj. Mi megyünk a izéba. Megyünk a esküvőre. Még annyi, hogy még itt írok egy-két dolgot gyors.
Jó, na. Persze, hát ezért kocka versenybe kell nyerni, ki kell üssek mindenkit. Ezt a csókát, ezt meg kell folytanom, vagy mi? Ja, ilyenek vannak most. Na. Mindent elvehetek? Ezt tudjátok, mit jelent nálam? Én veszem is. Köszönöm. Arada van. Van küldetésem is, vagy talktó? Henry! Finally! Egyszer mostatok. No idea how happy I am to see you again. Likewise. How are you? How can I put this? I'm in a fix. Oh? What happened this time? Look around you. This much booze. This won't end well. Ilyen nagy imászható ember. Imászható? Like how? Nem. Sokat iszik. Maradjunk ennyiben. If you see me with booze in my hands, don't let me drink it, or it'll end badly for me. So I'm supposed to follow you around and mind you like a child? Well, I'd surely appreciate it. Okay. Oh, all right then. There's nothing else for it. I'll see what I can do. Thank you. I don't know what I'd do without you. Hát az biztos. Remember, Lord Bonbergo. Greetings. What do you need? About the Roma camp, I'm quite surprised how well it all turned out. Hopefully everything will be all right now. I'm glad Bohush is alive and well. Farewell, my friend. All round here. You better avoid him so you don't cause a scene. Welcome, Henry. I didn't expect to see Mindenki you itt van, akivel jobban vagyok, azt figyeld. That toothless old bastard. I hope he has enough sense not to disgrace Lord Samin. Nem tudom. Na mindjárt még itt mindent is megnézek, az biztos. Why did they even invite him? He's the richest farmer in the county. No denying that. I understand Lord Samin didn't want to offend him. But still. Let's leave it be and have a drink, shall we? Not now. Perhaps later. Én nem iszok. And from where? Hopp. I didn't want to ask in front of Lord Samin, but tell me, haven't we met before? You look familiar. I feel like I've seen you before. Didn't you serve at Trotsky? Fieta's not the first woman I've brought for you. I see. Well, you should probably keep that to yourself. Of course, Master Chamberlain. Anything for you. Master Chamberlain, where's Lord von Berghoff? Why isn't he here yet? What's it to you? Lord von Berghoff will arrive when the time's right. You're being rude, not. Az igen, így álltok, Genyó. Jó. You're here too? Wait, aren't you that robber baron from Apollonia? What are you doing here? Thought I'd be rotting in a pillory somewhere, did you? Oh, why wouldn't I? After what you did. It's like this. Although I never cared much for it, I was born into a noble family. That's why Lord Samin spared me. He treats me better than I deserve. I can see that. He even invited you to his son's wedding. Yes. That's more out of courtesy than goodwill. But that doesn't matter. Ezt nem tudom kiírtani amúgy. Most nem köz. No thanks. Then I'll drink to my Stukule. What do you think? About the wedding? But? I'm not used to such affairs. Quiet.
Here? Aye, sure. Everybody's happy. You, lad, come here for a moment. Szavasz! Young man, would you dance with my daughter? No one has asked her for a dance yet, and Dubrovka is sad about it, even though she's such a pretty girl. Why isn't anyone dancing with her? She's so shy. Dick, táncolni kell. She always sits at the back waiting to be asked for a dance. The cheekier girls always steal all the boys, so the poor thing is left alone. Isn't there something more to it? Everyone with two legs dances at a wedding, and young girls are always in demand. So there must be something else. Or am I wrong? All right, I'll tell you. My girl's just clumsy. She dances like she has two left legs, and she kicks and tramples every partner's Oh, wow. feet. Ja, Karl. Go on. Indeed. Why wouldn't I dance with her? So what if she's not good at it? Well, she'll be so happy. But if she asks who sent you, you better... Colours. Na, még táncolni is kell. Jó, van, nyomok én mindent. God bless. Bailiff Thrush said you were robbed. About time he remembered me. Don't worry. I'll find the thief. And what did he take from you? Cabbage. Just cabbage? Aye, but nearly half of the patch. And where did it happen? On the patch behind my farmhouse. It's the first one you see when you come to us from Trushkovitz. You'll spot it easily. Cabbage grows there, and half of it's been harvested already. That's all I hope you'll find. Might not seem that way, but half the cabbage patch? See you later. Dawaj, Dubrovka. Dubrovka. Noble duties. Well. Greeting. I'm escorting. Lady, you say? Don't be red. What are you going to do here, Crazel? I thought you didn't give a damn about weddings and such. You're right. Nothing better than the peace and quiet of Én amúgy my nem will. loptam el káposztát. Today is different. I've got a Onnan nem loptam káposztát. waiting to try out my new potion for a long time. Ezért loptam abba a városból. What kind of potion? Always wanted to Lantot, brew vagy a mit? concoction that would prevent me from getting Meg, drunk. hát No matter how much mi I az drank. őröktől egy-két cuccot. I think I'm finally going to make my breakthrough today. Let's hope it works. If I succeed, you'll be the first one to know. I promise. Mentünk már, miért táncolunk Dubrovkával. How are you? I'm Henry. I'm Dobravka. Would you like to dance with me? Dance? With you? I don't know. There's so many people. Oh, come on. We're at a wedding. It's a time to celebrate and rejoice. Where else would you dance till your shoes fall apart? You're not going to just sit in the corner. Come on, don't make me beg. Well, alright, let's go. Ja, nekem kell táncolni? Ej! Az hogy kell ebbe az időbe? Hopp! Csinálják maguktól. Rálépett a lábadra? How much longer? Hogy kennik, azt figyeld. Áú! Fáj! Megy le a HP-m. Rálép a lábamra. How much longer? Az mi komoly? Repül az asszony. Oh God, this is punishment. Nem vagyunk. Jó van új egyből. Bam! Bele a közepébe. Oh, that was beautiful. I haven't danced like this in a long time. How did you enjoy it? You dance like an elf. Lie. Never again. You dance like a fairy, Dobravka. Truly?
No one's ever told me that. I find that hard to believe. I'm serious. You're the first. Thank you. Uh. Well, I think I'll be going now. But maybe we'll meet again. Maybe. In other circumstances. No. I You have to wait. Nyomod, genyó. And she'll sure make a good wife and mother. Good day to you. What do you want from me? Jövő izé. Where's your bride? She hasn't arrived yet. She'd be here already if Sir Otto didn't keep us waiting. If it were up to me, I'd start without him. But father won't hear of it. Are you looking forward to being married? Yes. Yes, I'm very fond of Agnes. But as a wise man once said, 2 things are needed for a perfect marriage. The husband must be deaf, and the wife Ez blind. komoly. Egyből. Yes, we'll see. And where's Lord... How should I know? Oh? Because he couldn't care less about us. No. My eye to Phoebe? What are you doing here, Henry? I can't tell you how happy I'm to see you here. Én jöttelek ki. Nem mennett, nem The téged. richest farmer in the county can't miss such an occasion. Meg neki is segítettem. I was just wondering what that thief Project is doing here. Let it go. Don't let him ruin the wedding for you. All right. Let's think to that, yes? Most nem. No thanks. I might be lying under the table later. Definitely her. He's so stupid he can't even see how he's embarrassed. Well, well. Look who's here. Good to see you, Henry. This is Vitek. We know each other. Henry saved my pa's hide from the wolves. I heard about that. First the wolves and then the injured leg. And that was just the beginning. Aye, that's my pa. And his drinking. Well, I'm afraid he's not going to fare much better today. He was asking after you. Did you talk yet? Igen. Right. We talked. So, you caught him while he was still so... Congratulations. Huh. Sakura. Now I don't know what he said to her. Christ. Look at her face. Whose? Look over there. That pretty girl and the sad sack trying to impress her. That's our friend, Wojtek. Can't say I blame him. She's lovely. Your friend has good taste. He's bitten off more than he can chew, though. Hey, Svatcha, what's her name, anyway? Mishka. Her ma is old Samin's cook. That asshole Wojtek thinks he's going to win her over with some idiotic verse. Well, actually, girls like poems. Well, unless you gabble like a barnyard gander while reciting them. Gander, huh? Good one. Why don't you show Wojtek how it's done? Persze. Jesus Christ! There's an idea! Let's bet on who has a better chance with Mishka. Vulgar Wojtek or handsome Henry. I'd like to see that. You're on. My money's on Henry. Tom, ja. 10 groschen. So off you go, dust off your hose, tuck in your shirt, and go and win her heart. I'll wager 10 groschen he fails. Na kösz. Kedves tőled. Persze, menjen. Whoa! I didn't. You and I will get. Well, you get along with everybody. Well, Na jó. Még egy gyors, visszamegyünk az öreghez. Nice of you to care about other people, but when I have to come all the way to Tahoe with a barrow to bring you home because you're so drunk you can barely see your toes, do you care then? But when I have something to say, suddenly you feel all embarrassed, right? Come on, Zlatushka. We're not gonna... He still remembers. Ez komoly. Na jó. Could I see it? Well, maybe later. Akkor viszont... Oh, Mishka, dearest.
You give me no rest. Really? Isn't it the other way around? You keep me awake at night. You poor thing. Try a decoction of Melissa and Valerian. How I long to hold you tight. I can hardly breathe as it is. Greetings. How I long to kiss your lips. No. And, put my hands on your hips. Enough. I can't listen to another word. That makes two of us. And you are who? I'm Henry. What do you want here? To rescue a damsel? There's no damsel here that needs rescuing. The damsel has a voice and a name. Like May I know it? Or is that impertinent? Mishka. Now look here. Anything wrong? I spoke to her first. Are we on the marketplace here? You think you can amuse Mishka more? That's a joke. I don't know. I'd like to try it. Another one? Be my guest. I was just reciting Mishka a lovely poem. So let's see if you know any. A vagabond I might be, with my pitcher empty, but now I am a lord, my dear, with a pitcher full of beer. There might be something in that. Wojtek's been blabbering at me so long, I've worked up a thirst. Blabbering? I was keeping you company. I wasn't expecting a verse from the royal court. But that, you haven't done too well so far. That's putting it mildly. You'd bore even a chicken to death. Never mind a clever girl like you, Mishka. You can talk. It looks like she's all fired up from your sweet talk. Did your ma teach you that? You leave my ma out of this, you prick. Shut up, the pair of you! I've had quite enough of your cock-measuring contest. And I don't know which is worse. That or your stupid rhymes. But where are you going, Mishka? Anywhere. As long as it's away from you two fools. What a pack of idiots. This is all I need. Mishka would be mine if it wasn't for your meddling. Nem is akartam, hogy sikerüljön. Na. Would you look at that? The return of the prodigal son. How did it go? I kicked Wojtek's arse. He didn't stand a chance against me. You don't say. It looked different to us. You looked more like a wet hen. He got you good. You were watching us the whole time. He got me good. course. What the fuck? Very closely. Anyway, you lost. So you're drinking. Wait. What do you mean, lost? It was you two who made a bet. For 10 groschen. Well, we did twist your arm a bit, so we'll drink with you. All right, then. To the newlyweds' health. That's what everybody here drinks to. To ours! To ours, then. I should go and see Lord Semi. Na re. He looked worried. Well, I promised I'd help him. He'll introduce me to Lord von Burgoff in return. To find someone who could... Körbenézünk, azért megint háttunk valaki valamit csinálni. Works if you've got a similar figure. Oh, not at all. Shut up and come dance with me. They even invited us. De itt van-e? Hopp, ti jók lennitek. I am entertaining the lady. Hello! Henry, my sweet. I want to tell you something, although you probably already know what. Tell me what's on your mind. Well, you know, I like you so much. No. I said it. I'm sorry. Aj! Persze. I like you too. Really? And Henry, dear, would you like to come with me now? Aha. I want to show you something. Az igen. Ez ilyen egyszerű.
Persze, menjen. You naughty girl. Where? I'll show you. Follow me. Oh! Oh! Igen? Ez gyors volt, mint IRL. XD. Ennyi volt? Get dressed. Oh. Get dressed? Ja. Hä? Most mi? Ellopta a ruháimat. XD. Most kajak föl kell vegyem újra mindet. Szórakozol velem? A cipőm. Új rekord. Hello. Oh, Henry, what is it? I liked it. I liked it very much. Yes, it was nice. You don't sound very convincing. Well, to tell you the truth, GG. it wasn't that great. Really? Azt megkaptad, Harry. Ezt a kurva. Kéks. Thank you, lad. Szava muter. I haven't seen Dubravka this happy in a long time. You're welcome. Van, akkor ez is jól sikerült. Igen. Hol az emberünk, akit néznem kell, hogy részege vagy nem részeg? I'm here to help you, sir. I said you didn't have to. Oh, I made a promise. Is this about the beggars by the gate? That too, but I'm more worried about my wayward relatives and their insatiable thirst. You mean Yurko and the Moravians? Oh, what did I do to deserve a nephew like him? I'll try to keep an eye on them. Maybe I'll be able to keep them in check. You'd be pulling a thorn from my side. But don't get your hopes up. Getting between them and booze is asking for trouble. What about the beggars, sir? Try asking Tuma, the guard on the gate. Maybe he's figured something out already. Wouldn't it be enough to give them a bit of food and encourage them to move on? You think I didn't think of that? Or that I'm a pinch purse? I certainly didn't mean that, sir. If it was up to me, they'd all eat their fill. But my cook won't allow it. She cooks well, but she's shamefully stingy. I'll talk to Tuma and we'll work something out. Well, try to be done with it before Lord von Berghoff arrives. Of course. Thanks, Henry. Hol a részeg emberünk? Roasting. Latushka, your man has racked up quite a debt at the inn. What are you gaping at? Hmm. Time of my life. You're Henry, right? The one accompanying that pretty lass. Az komoly, Kori. Accompanied? Seems my work is done now that the Master Chamberlain has turned up. So, you're here to help me with the beggars? Lord Semin would be glad if we got rid of them. I was told you'd know how. It doesn't take a scholar to figure out. They came for alms, that's all. If they get some food, they'll be on their way. Oh, there's plenty of food here. So what's the problem? There's plenty of food on the tables, that's true. But that's for the guests. I can't go round taking food off the tables. How would that look? Then I'll do it. Well, I suppose you could. But you'll need a pile of food. Folk will take you for a glutton. Besides, you'll spoil them with such fine fare.
I reckon some kitchen scrap should do. So what? If it was up to me, I'd buy the sheep. Isn't there any way I could... He put her in charge of the feast. The wedding... Where's the pantry? Right behind the kitchen. I reckon... Where else? And she never... Have you tried just ask? Why would I do that? How can you be... I'll try to... Just, mate, it'd be for the best if you... Especially now, when she's so... Did you notice if she ever leaves the kitchen? I've seen her go and gather herbs. But someone would have to eat it all first. Good to... Then I wish... All right. Good luck. Kenyó. Ez melyik a N? Megint innen? Hol van az izé? Hello! Nem hello? A csóka. Részeg mindig. Nem tudom a nevét hirtelen. Unlucky. Hello, bejöhetek? Kevergesse, asszonyom, kevergesse. Jaj, de jöhessek kint a vendégek, mennyit tesznek? Genyó! Nyom. De finom. Kevergessed csak, genyó. Kóstolgassad, most úgyse figyelsz. Nagyon finom, vigyázz, elnégesd a szád. Nagyon jól csinálod, de... Gam. Na. Jó munkát! Van itt kaja! Ebből is eszünk, minden megeszünk. Jaj, de finom. Nyom, nyom. Van itt is. Hát farkasélyes vagyok. Az de jó. Az de jó. Pia is van, iszunk mi eleget. Az de jó most ez. Persze, bírja ezt, hidd el. Jó. I picked some food off the tables. Let me see. Maybe that'll be enough for them. Hát ez nem fér bele, túljál bele ingyé van. Persze, berakok minden. Na tessél, hello. Vagy a tessia, esszel talán? Vagy essel? Essel vagy essel? Hát ki van idézőjel fizetve, igen. Nekünk nem lenne helyünk amúgy, de... Mit adok nekik? Hát figyelj. Mi rohad meg? Azt megkapják. Strong brot. Kapnak ilyet, nézd. Esszel? Jó lesz. Sweet pancake. Hát... Pretzel. Hát én poppy szíret, én odaadom neki összeset. Ezek nem kellnek. Ezek drágák amúgy. Roasted piglet. Innen nem szoktam inni, úgyhogy... Ja, ezt hiába adok nekik. Walnuts. Saffron az drága, azt nem kap. Úgyhogy nekik. Dried apple. Jó, a sweet pancake kapnak 2 brotot. Egy broton van csak.
Jó, persze vigyék. It won't last them long, but they can be glad to get anything at all. That's that then. Thanks for the help. And you know what? Wait for me here. I'll throw it to them, and then we'll drink to our success. And no excuses. Most két quest közül kellett választanom? Vagy? Ja, azt hittem. Szevasz. So, what about your potion? Henry, you won't believe it, but it works. I don't know. You seem to be staggering a bit. Henry, don't talk nonsense. I'm not staggering. It's impossible. You're the one staggering. I think it may have a few side effects, but I'll iron them out. Aha. Neked jó iron them out-ozást kívánok. Not that it matters, but Még valakivel tudok? Vagy nem történt azóta változás? Nézd már! Most tettem meg mindent pont. Genyó. Go fuck yourself. Henry, you're a fine fella. You know that? What's this I see, gamekeeper? You didn't hold out for long. But it wasn't me. Old Samin twisted my arm. I couldn't say no to him, could I? None of that. You asked me to watch you. Yeah. I made my bed. Now I have to lie in it. Here you go. Mit That's the kaptam? way, gamekeeper. Kaptam pénzt? Ja? Nekem már nem kell. I hear you're in charge of the sword fighting tournament. Na most már szóba állsz velem? What is it? Would you like to try your hand? Szóba állsz velem? Bezzeg, amikor a elveszett kocsiról lett volna szó. Who do I fight first? Young Lord Aldaz waiting for you. The groom? Aye, him. I'll be happy. All right. Then go and challenge our young lord to a duel. Aha. Very funny. Ah! Itt ez a barom. Well. Who do we have here? What are you doing here? I'm working at our task. What else? But how did you get in? What's it to you? Mind your own business. GG. Jóba vagyunk vele, azt mondják. Hello. Combat arena, itt a kockázós hely. Nézd már a kenyér. Nézd már a bacon. Banyag. Azt kihagyta itt ezt a csirkét. Hát még egy szószicsot, nem? Hát hülyék vagytok, itt hagyjátok megromlani. Na, Excuse me? Just watch where you're going next time. Te meg magaddal táncolsz, Miska? Vagy mi a neved? Szevasz. Shall we wait till night? Half a dozen of them already. Mi a két custom? Challenge, másik. Ja, az volt. It's no one. Hello. Sir, I'd like to challenge you to a De, duel. mindjárt God bonyolozunk. knows I'll gladly accept your but drink something first. You look a little pale to me. Inni. Gyere, üss meg, ha mersz. Vannak taktikáim. Igen. Láttad mi? Az félt. Jesus, I'm hit!
Apátok csöcse. Haló? Too bad you lost. But you've nothing to be ashamed of. Sir Ulda is an experienced swordsman. Maybe next time. Here, have some wine. You look a bit pale. Azt nem ismerted, ezt én se. What now? If once wasn't enough, you can challenge the bailiff's son. Azt a kutyafáját. I understand. Engem szétvertek, gyerekek. Aha. He's the one who ruined it all. I'd like to challenge. Well, You might come to. Au. Au. Too bad, Henry. Even I didn't expect the bailiff's boy to be that De én good with nyomtam the a sword. védekezést. He won, but you've got nothing. Thank you. Now I need a drink. Good idea. Who am I gonna? If you dare. All right. Just don't. Kikapok mindenki elő, persze menjen. Én shield-el vagyok, jó, nem karddal. If we didn't have to wait for him, the ceremony would be over by now. And Agnes would Kivel be here with kell? us. Veled? Lord Semin. I'll gladly accept it. Hát egy bajnok nem leszek. Iganyú. Jesus, I'm hit. Jesus, I am hit. Megvertem az öreget. Oh dear, oh dear. Not your day, sir, eh? Oh, what the hell. Tell me, Gnarly, how did Henry do in your tourney? Szarul. He did pretty well, but luck wasn't on his side today. But he certainly deserves some reward for his courage, don't you think? I can't disagree, sir. Here you go, Henry. I'm honored. Kockázás biztos jobb leszek. Kockázni lehet? Hello? Vagy majd nem? Még arrébb majd kicsit? Nézd már, mit találtam! Banyeg! Nyom. Hello? Hello? Ennyi? Jurko. Bringing us that liquor or not? What? No, you're mistaken. I'm not. Úr, ne megkezd mosakodjak. We've not to sup here, Ken. But Lord Semin said. Never mind that bodak. Since we came here from Moravia, we've got nothing to drink but that minging piss of yours. Makes me fucking Ja, igen. Annyit teszek én is. mind old Sami. Én nem eszem, én csak elrakom. Bring me the proper stuff, Ken. You know why Lord Semin won't give you anything better? Because he's afraid you'll get drunk and start a brawl. Now look here, you bampot. I'll tell you an age-old piece of wisdom. A dry Moravian is 100 times more edge than a drunk one. So, if you didn't want this place smashed to pieces, bring us some decent liquor. I see. This is getting serious. And where would I find something? Something, my ass! We want the good swally we brought from Moravia. Seeing as we can't there be not but pishy. But old Samin took it from us and hid it in the fortress dunnies. Dunnies? The cellars. That old bodak even put them under guard with our liquor inside. All right. But how will I... I'm sure you'll be able to tell. It's a... And who's got... A guard, of course. I don't think there's much... I didn't care. Just get rid of it. I'm sure you... Meg lehet itt mosakodni valahol? Igen, jó. Nézd! Hagyma. Hagymát is rakunk.
Snaps. Komoly. Smoke the food. Jó lesz. Na, mi kell nekünk? Hello. Basszus! Elő táncolsz. Nem változik semmi? Nem lehet kockázni se? Nem lehet semmit csinálni. Na jó van. Eled meg mizó azóta semmi? Oké. Elrontottuk. Te vagy a gárd, aki őrzi a izét? Ezt a helyet? Mehetek? Jó napot! Damn. Everybody's drinking and having a good time, and you're stuck sitting here in the cellar. Aren't you bored? Don't even get me started. Finally, a proper wedding after all these years, and I'm sent to guard the cellar. So them Moravian drunkards don't drink it dry? And I'm so thirsty. Ezt le kell itatni, hogy aludjon. Damp out of these walls. I really don't envy you. Thank you. I feel so much better. Now go and get yourself a beer. I'll take over for you for a while. No way! If Tuma found out, he'd chew my arse off. Tuma? Oh, come on. He's drinking too. We had some schnapps together a moment ago. What? That sly bastard. See? Why should you be stuck here like a sack of dry grain? Right you are. If Tuma can drink, so can I. Így áll, genyó. Addig kilopok mindent innen. Azt biztos Isten. Csukd be azt az ajtót? Nagyon jól tetted, azért elmentem. Na, hadd nézzem, kezdjük ezzel. Szevasztunk. Jó lesz. Hard. Szevasztunk. Szit, ugye? Snaps. Nem feltűnő. Szevasztunk! The beggars are gone. They won't embarrass you anymore. Well, I'm happy to hear that. I just hope Cook doesn't give me a hard time about it. És itt részeg vagyok, nem ez mi? I managed in the end and got the food elsewhere. Ah, that's good. You know, she's a good cook, but she can also be a real thorn in my side. Till we meet again. What a wedding here. Look what I found for you. Well, hooray! Bring it on! Ah. Well, that's something Innom else. kéne, fél hárommal, és amúgy nem sokat ittam ma. You just made my day. Who are you anyway? Aki szétverte a fejedet. I'm Yurko. And these are my Ezt ma merry széttettem lads. egyszer. Come and sit with us, Henry. Don't be shy. Let's have a swig. To health, God, and Henry. And to the newlyweds. Szép kiváltás. Two. Bottoms up. Amúgy. The girls got beautiful, the old woman got young. What? Who? Kvyetta, of course. I mean Miss Kvyetta of Kolin, naturally. I thought she was with you. She was. We were enjoying ourselves, dancing. And now she's disappeared. Go and find her. Miller Crazel put you in charge of her. I mean, to make sure she's safe. I'm sure it's nothing serious. When did you lose her? I didn't lose her. Our throats were dry from all the dance, and when I came back with her... Couldn't she just be chatting with someone here? Hardly. You noticed anything suspicious? What do you mean?
if anyone's been hanging around her. After all, Miss Kvieta is a handsome woman. Now you're onto it. There was someone hanging around with a face so cheeky you'd like to... What did this scoundrel look like? Like a cheeky bastard who could do with an icy bath and a few lashes of the cane. I meant, how will I recognize him? I see. He was dressed in yellow. Why did he... The way he acted. Haughty. As if he had blue blood and shat... Oh? Jó lesz. Then I'm sure he told... Whatever he tells you, don't believe a... All right. Henry, I just saw Yurko, and I think he's pretty soused. I thought you were supposed to watch him. I'm sorry. I wasn't watching him closely enough. And I thought I could rely on you. Oh, to hell with Ennyi it. emberre. I have to admit, Yurko seemed a little less surly right away. If only he didn't have to sing. Well, I suppose you... Well, since you've served me well, if you're still interested... I certainly am. I'll just introduce you to him, nothing more, and don't be offended. He's not that... I don't mind. Where's Laura von... I don't, though he's... I hope he's... I hope... Jó. Didn't have to. I managed. What would you like, young? Did the food run out? If it otherwise, stay. Yes? What do you need? You're a little nervous, aren't you? Not at all. Nem. That's a lovely yellow attire you're wearing. You're exactly the kind of fella I'm looking for. Well, it wasn't me. I swear to God. I don't know anything. Aha. You don't Úgy say. viselkedsz? Then why does Chamberlain Ulrich suspect you personally? Hú, de ki vagyok az élettől. I swear. It's the devil himself who guides my hand. I'm completely defenseless against him. I don't care who guides your hand. Tell me where I can find... I've got it all here. What? Here. Take it if you like. Why are you giving it to me? I don't need it. Just don't tell anyone. All right? What the Wait fuck? now. I'm looking for a woman. I haven't All right. Remember. Don't... What the fuck? Kaptam egy cipőt. Agymám cipőt. What a fine cipő. Nézd, kaja. I'll be with you, sir. About the no... They've got some handsome young fellas. See you later, my friend. What the fuck? Be the talk of the county. If I find out you're lying to me and you've been getting drunk or playing... Ezt kapod, hülye. None of that, I swear. If you... I'd like to ask you, how long did you have to kick? I mean, Henry, he came here with the Chamberlain's lady. Lady? Common whore. Oh. Devil knows where the kid found her. Dick. The Chamberlain. My husband said he'd wait till tonight. Annál mit történet, mindenhol mindenki mond valamit. Hát vedd mi Zohan, te kaptad a pofont. Dressed in yellow. You might be the fella I'm looking for. Hey! Te vagy az, akit én keresek. Sorry, do I know you? Of course! You're Bouchette, right? Only a week ago we were brawling over that girl in Jelly-Off. Oh? And who won? Well, me, of course. But it wasn't worth it. Ah. But now we've met again, we should have... How's it happened? And who isn't? Well, that's true. Let's drink Why not? to your... I'm not Bouchette. Ugh. It's wine, of course. Ugh. Ah, I don't really... Gányó, minden szart iszunk. Lehet veled menni még valahol? Ha? Kösz. Miska? Miska se. Housewife. Amúgy ehetünk valamit. Egy jó kis valami zsírosat, szalámi. Long, damn it. What are we gonna do? If he wanted peace and quiet, he'd have given it a rest long ago. Dick Bailey. Come to play dice? Persze.
course. Tell me, what's the wager? Hát ebben jó vagyok. What I've got. A gold badge. That's right. And All I have to do is beat you at dice. easy, youngster. It's not that simple. That means first winning against Radovan the blacksmith. I only... And how much? It's no big deal. And if you how many Jó times? lesz. Of course, you might. That's a person. All right. Someone. Jó. És az játék azt mondja, hogy jól néz ki. Emlékszem, az első részben szerintem 2 órám csak kockásra töltöttem. Már én is már nyomtam, annyit lehet. Kis kockás, de itt van valami csibészség. Te miért vagy ilyen véres? Sem mondjuk szétvert. Hát egyet, azért 2-t ütöttem belét. Mondjuk te nyerti. You might be who I'm looking for. Me? How's that? Because you dress very nicely in yellow. Envious, eh? But she could make you some too. It's not your clothes. Oh? I'm looking for a woman. She was talking to Chamberlain Ulrich, but she vanished. Maybe. What kind of red? Ruby? One woman in red passed by. But actually, the fellow walking with her was wearing yellow too. Oh. Just like me. I mean, the colors were the same, but otherwise... And where did they... Up the stairs in the barn here. Thanks. See you later. Kennik egymást. Mennyi izém van? Mentésem. Nincsen. Kellemetlen. Hey! Henry! If I win... I don't get it. Have you got an... Oi! Seriously? Take it! Why you'll be a dis... Which of them? The one in the... Look at it! I'll beat you to a bloody pulp. If I like girls, You'll be fucking fuck's sorry. sake. Fuck. I hope they didn't take anything out of the cellar. Fuck. I hope they didn't take anything out of the cellar. Oh, for Christ's Get him! sake! Smash the bastard up! Ja, dit van fönt. Elvileg. Zöldre fogadtunk. Azaz. If the old man finds out, he'll kill me. You fight like girls, for fuck's sake! Hoppá. I'll beat you to a bloody pulp, fucker! You'll be fucking sorry! Out of the cellar. Get him! No. Smash the bastard up! Üssed már! Let him have it, laddie! Oh, for Christ's sake! Man finds out, he'll kill me. Üsd már ki! One for Moravia! You fight like Úgy, úgy, azaz. What's it to be, you? Úgy, na, azaz. Kell a cipőjének a baromnak. This won't end well for you. Ez jobban kemény. Aztán nem nyerem meg, stroke-ot kaptam, akkor az semmit. Hát ez mi? Hát sokkal többet üt bele. I'll beat you to a bloody pulp! Christ! I don't have it already. You. Most ez mi amúgy? Meddig kell ezt néznem? Hey. That won't work for me. Useless. Na. Smash his gob! Úgy. What's the matter? Jó van, nem bírom ezt tovább nézni. Wouldn't you like to... On them drunken... The old man himself, or... It was... Christ, lad. It's all the same. Vége. Nem lehet őszintének se lenni a világban. Na jó van, kockázni kell? Aye. A X az mi?
Hello. I'd like to challenge you at dice, Chamberlain. Dice? Not yet. So why are you both? I hope she's... God be with you. Блядь. What kind of On prince the are contrary, Azt a mindenit. you don't have to worry about a thing. Really? Aha. Ez komoly beszélgetés itt, kérem. You again. I might have known. When a woman goes missing, who else would I find her with? You two know each other? Unfortunately. What are you doing here? Can't you see I have company? Yeah, she's why I'm here. Too bad, pal. I saw her first, and I'm certainly not sharing. You can both have me. Don't even think about it. I did not say anything. Listen, Enelin, the Chamberlain is looking for you, and... Who's Enelin? She told me her name was Kvyetta. Why are you bothering my girl? You again. What do you mean, your girl? Fuck Hűha. off, arsehole. I was talking to her first. I was just getting some wine. Kvyetta doesn't give a damn about you. Got it? Go and find a corner somewhere where you can pull your plonker, and next time try your luck with someone any more on your level, yokel. So, you've... gagged up on me, eh? First you make a fool of me, and then this prick? Hey, you animal! Do you have any idea who you're mouthing off to? This is Sir Hans Cape on a Perkstein. He could have you pilloried for a month for talking like that. Oh, I had no idea. Excuse me, sir. Well, each to his own. Did you really send him to get wine? Yes, just to get rid of him, the drunken nuisance. If you'd stayed with the Chamberlain, you wouldn't have to deal with this. That's why you're here, remember? I won't go back to him. No way. Oh. Why won't you? We had a deal. We never agreed on anything like that. What did he want from you? I'm not going to speak of it. Ennek is tetszett. Bármi When I is ez. said no, he got mad for a while, but then he gave me a ring and started promising more and more. I knew right away there was something off about that Ulrich. What will the miller say? That's not my problem. All right. Well, what am I supposed to say to the Chamberlain now? If I don't bring you back, he'll have me kicked out of here. What do I care? We never agreed on that. Well, then at least give him back the ring he gave you so he doesn't take you for a thief. No problem. I wouldn't have kept it anyway. And if that's not enough, you can threaten to tell everyone what he wanted me to do. But I don't know what that was. Ah, but he doesn't know that. I'm sure he'll think twice about kicking you out. So maybe... And I'll go too. As far away from here as I can. Wait a moment, Petal. What's the rush? Well, I can stay a little while. A young jackrabbit like you needs no more than that anyway. Save that for when I'm gone. Never. Kenjétek. Megkapta a hülye. I know I'll protect that girl. Don't invite bad luck. I'd like to play dice for your badge. Sorry to disappoint you. I don't have it anymore. Someone won it from you. No, it's not that. What am I to do about it? Nothing. Tell Thrush when you get to him and the others. Viel Erfolg, Heinrich. Nem volt egy badge, azt mondtam, lehetett volna mondani, hogy megtaláltam. De mit? Tudtam volna neki adni egyet, lehet, poénból. Let's play dice. For a badge? That's right. Shall we drink to that? Hmm. No. You're a barrel of laughs.
fire and have a pleasant evening. I'm seriously curious about you, lad. Ja, ez egy sima dice lett. Jó lesz. 1, 2, 3, 4. Nem elég. Jó lesz. Aha, 1000-rel kezd, ugye? Gondoltam, neked elég ez. Have you lost your mind? You're going to lose everything. Ez egy jó fos. Eddig evés jó fos. Stékeli. Hát jó, csak... Aha. Szevasz. My God, damn. On your first turn. No luck. Bollocks. Just take... A beast like that could easily spray the whole place in one go. Ezt lemegy a nap. I found Kvieta. Where is she then? Is she all right? I'm supposed to tell you not to wait for her. She's not coming back. What? Why? I don't know. But she looked really scared when I found her. God knows what scared her so much. You wouldn't happen to know what it might be. I mean, you were with her all this time. Alone. I wasn't alone with her. She sent me to get wine. Right. And now she's gone. I'm sorry. Well, what's to be done? I have other things to worry about anyway. About Lord von Berghoff. Why isn't he here yet? I'd like to know that too. I've already sent my men to meet him. If he doesn't arrive, the ceremony will have to start without him. There's nothing we can do about it. De még kockázni kellett volna. Előbb, de hát az előbb azt mondta, hogy... Istenem, furán működött ez. I wish I knew, sir. His party should have been here long ago. What? I've sent someone to look for them, but there's no sign of them. It's regrettable, but... Össze se lehet tölteni, mi? 14, 38, hát ez nem most volt. We'd better start without him. Ez 20 perc. Damn it. Véres az izé, vőlegény, vagy mi neve? Véres a gyerek. Az is véres.
Dearly beloved, we are gathered here to witness the sacred union of Agnes and Ulda. I ask you before God and his holy church to make your holy vow of matrimony, love, honor, and fidelity. Do you so swear until death do you part? I do. I do. I now pronounce you man and wife. You may kiss the bride. Yay! Buli van, hülyék! Még madarakat is reptettek. Az igen. Itt mindenki. Persze. Azt mondta, hogy elmegy amúgy. Von Burgov's not coming, so why stay here? I'll congratulate the newlyweds and go. Na GG. Meg lehet kockázni? Na, hülyék. Lehet, na jó, mivel nem töltöttem vissza? You still dare to show your face. So you refuse to play? How will I explain it to him? You. So, we are. I'd be with you. Na. Oh, Fortuna! May the best player win. Oké, szokés kezdés. Tudnak ezek? Like this. Here. That's enough. Your turn. Azt mondja, hogy tudok egy ilyet. Ez amúgy semmire nem elég, úgyhogy viszünk egy ilyet. Megint ezt tudnám így tékálni. Elvisszük. Pont. Jó az. Hello, szintetik. Aha, az GG. Tehát szórakozol velem amúgy. Lost. So drink up. Oh, gee. I'd like to challenge you. Once wasn't enough for you. Come on then. Show us what you can do. Unless you're playing for the first time. Mondjuk ez sem rossz most. Ötös... Nem láttam, hogy azt a kockát eladom. Ez szar az a kocka. Ez a leggagyibb 5 forintos, vagy nem tudom, grossenes kockám. Azt egy csomószor visszalem, mert olyan gagyin néz ki. Aj, bliat. Mehettem volna tovább. They're yours, lad. Nézzük. Jobbat kéne. Ja, jó.
Jobbat kéne... Baszt, igen, ez történt. Unlucky. Ja. Megint milyen hülye dobás ez? 300. Ez semmi nem elég. If I was you, I'd take it. Mondott, nem én vagyok szerencsére, úgyhogy... Ez így már jobb volt. 300 helyett 450. Hát, For Christ's sake, how is that even possible? hát mondjuk az előző után ezt megérdemled. Hey! Ezek a kettesek, ezek felrobbantanak. Let it be now. I want to play too, you know? Az baj. No great loss. It wasn't that good anyway. A dob kettes 200-at. Olyan, mint a 2-1-es dobni. Nagyon húgyos. Oh, come on. Túl szarokat dobunk. Ő is, én is. Mondjuk ezt értékeljük. Igen. Lori, hello. Take the damn badge and don't bother me again. Hopp, oké. Na most lenne a főnök. Hú, de sötét van már, genyó. Gyere Bailey, haver. So we can finally... Got all the other badges already. Well, here's two. Emmerich. Count on him to let you down. All right. So what we wait? Yeah. What's your hurry? Valami baja van. We'll see whose side luck is on today. Milyen kezdés ez, te hülye? Mi komoly? Az igen. Hát én most muszáj dobnia neki dolgokat, mert... Hát... Tékeli? Újra dobja, nem? Újra dobja. Kurva. Én most még bármit tékelek, ami van amúgy. Nagyon jól állok. Kurva. 50-es kell. Eset egy 5-ös kell. Egy 1-es, tök nem mit dobok, valami megdobok, azt ennyi volt. Ha most az emberünk nem őrül meg valahogy, nem tudom. Aha. Álljál meg? Újra kell dobnia. Ha 1-es 5-ös dob, akkor az gáz is lehet amúgy. Te hülye. Ott van 1-es 5-ös és minden van. Ez ennyi. Szevasz. Good game, friend. Sakura, you won! I can't believe it. Well, come on. It's not that bad, is it? It's just a badge. Just a badge? Ez a komoly badge lesz. I don't have it. Opa. Very droll, bailiff. You don't want to part with it, eh? No, I really don't have it. I lost it to Betty, the innkeeper. What? How come? I won the tin badges first, you know. She came up to me and started taunting, the mouthy goose. She kept on about how she'd bet a week's earnings against my badge. Wouldn't leave me alone. I couldn't help myself. És tőle kell visszarezni. What was I supposed to say? That a woman beat me? At my own daughter's wedding? Ez egy kockajáték, genyó. Well, it's just dice. Just dice? Just dice? How can you say that? A woman got the better of me. It doesn't matter if it's dice or arm wrestling, does it? So what are we going to do about it? If you really want my badge, you'll... will she want to... well, that's just great. What of it? Azt nem csapkod. Ne csapkodj! Do you know where I can find the newlyweds?
I'd like to wish them good luck, health and all that. That's nice of you. But I can't help you much. Az kellemetlen. Jesus, what a state you're in. Na itt mi történt? Nyert már valamelyik hülye? Szavasz, így elgány, hogy föl tudok menni? Mit hagytak itt a fiatalok? XD. Az mi? Copper jug? Az jöhet ide. Mi a B? Ja. Has anyone seen Alder? Not for some. Veled mi zuhan? Nem sok. I hear you won Thrush's gold badge. Ah, that's right. How about we play for it? With you, eh? Why would I? Come on. I took care of the humans. Well, why wouldn't you? Okay. After what you and that friend of yours got up to in me tavern, Lucky. you owed me a favor. And if I added a bit of coin? That's more like it. And how much would you like? To make it worth me while, at least this much. Mennyit? 50-et. All right. Let's play. Gazdag vagyok, First, haver. I want to see you have something to bet. Here you go. I'll pluck you like a chicken. 50-et. 2500-on van, haver. Ezt nem használom, ezt a kockát, ez I'm szörnyű. surprised you dare to play me. I don't like to lose. Az asszony fiatalodott 30 évet. What the hell? Hopp. Hallod a hangját? Ez mi csalás? Hallgasságod a hangját? What the fuck? Ez jól csaltam, genyó. What a cow I am! Sakra, why did I Dick. agree? Where's my badge? Here you go. Now pay me back my last wager. Oh, all right. Téged most jó szétszettelek, Betty. Csak mondom. Betty. De azóta ropják. Dancing, a lábad hogy bírja ennyit? Jányó, veletek mi szól? Do you know why von Burgov didn't come after all? Itt is kinyírom. De ez nem az, ez nem az. Ez nem az az We asszony. should have waited for him with the ceremony. But Older didn't want to delay any longer. Now married too. Forgive them, milady. Yes. The Lord be with you. What brings you here? Excuse me, my lady. I'm looking for the newlyweds. Would you know where they might be? And why are you looking for them, lad? No, not at all. You're kind. Our older doesn't like crowds. Then I shouldn't... True. God be with you. Itt valamivel... Újha, veled mi történik? Are you alright? Bloody hell. Na itt lesznek fenn? Hello? Hát itt nem. Nem sokat látok. Mi lehet ilyet csinálni itt? Azt a kutyafáját. Damn. Ez hogy kéne?
Nem könnyű. Nem fejlődik a lockpickingem amúgy ilyenkor? Speech, hát... Miért hard ez? Na nézem csak. Ó, itt. Tom. Meg lehet? Ne. Na jó. Hardot nem tudjuk kinyitni, úgy nézem. Médiumot már simán kinyitni. Hardot se próbáljuk. Na Miska? I heard you were talking to the bride. Do you know where I can find her? What do you want from her? To congratulate her on her marriage, as befits the occasion. Lots of luck, pack of offspring, health and happiness, all that stuff. That's nice of you. I think you'll find her in the fortress. She said she needed some peace from the crowd for a while. See you later, my friend. Most már my friend, Dick. Hey, hello, my friend. Come on, gamekeeper. You can't do that. But Henry, it's nothing. Just enough to quench my thirst. It's damned hot. None of that. You asked me to watch you. Damn it! You're bloody. Here you go. See how easy that... It's a good... What's the matter? No, I wanted... Micsoda? Don't count your chicken. I know it. Are you sure? Well, All right. aye. But... But there's something else. I'd just stop by sometime. All right, gamekeeper. I'll stop by your... Ilyen a játsz érdemességgel elkezdeni? Persze, hát röviden itt tudjuk mondani, hogy amúgy lassú, és sokat kell mászkálni, beszélgetni, mit tudom én, de viszont nagyon sok opciód van, úgy játszod, ahogy akarod, tehát ha tetszik az ilyenfajta game, akkor 10/10 amúgy. Nem mindenkinek tetszik az, hogy ilyen lassú, meg hogy ilyen nem, nincs sok, hát van akció, de nem olyan nagyon sok azért. Ez inkább ilyen történet, kaland, poénkodás, trollkodás, vagy nem tudom. Bármi, amit akarsz. Igazából. Szavaztok. Itt valaki meghalt. Are you all right? Hát az dead. Jó, tudom, fel van a kastélyba. Ez is hard. Rob. Lopunk egy kicsit. Mi baj lehet? Nem, már kiloptunk minden, nem? Múltkor. Valaki sír, amúgy hallom. Fölöttem, mellettem, ki, nem tudom. Hopp, az médium.
Hol a pont? Szar, ez nem lesz jó. Bloody hell. Rosszul kezdtem. Hol van kb? Ebben az arába itt, ha? Na van szívem? Olyan cucc van nálam, szaltság. 3 darab. Köt mentünk egyet. Mennyire kell ismerni az előző részt? Nekem is kb. 6 órám van az első résszel, egy részben, mit tudom én. Annyit játszottam, hogy így nem is tudom, konkrétan semennyit amúgy, ha belegondolok, mert még nekem nagyon új volt, nem tudtam mit kell csinálni, stb. Tehát a 6 óra az nem volt teljesen 6 óra gameplay, úgyhogy én is így játszom. Hogy nem nagyon tudom, hogy mi történt az elsőben amúgy. Hát nem itt vannak. Hát akkor hol? Másik kastély? Vagy itt lent? Oh. What are you doing here? Who are you? I'm Henry. I'm sorry. Amúgy el lehet. Újvé, én nem tudom, én valahogy nagyon élvezem. Nem olyan... Hú, de mit tudom én mi. Ilyen nagyon idézőjel izgalmas, de amúgy izgalmas, csak nem az a agresszív játék. Lehet trollkodni benne, lehet poénkodni. Olvasni kell amúgy, meg érteni egyébként dolgokat, érdemes angolul tudni, nem tudom, van-e hozzá magyarosítás. Azt nem tudom, van-e hozzá amúgy, mert azért elég jól kell tudni dolgokat, érteni kell, hogy mi a helyzet. I was hoping he'd stay at home more after we were married. Instead of always riding off somewhere. Ilyen AI-os nincsen? AI-osok azok nem rosszak annyira. What was so urgent that it couldn't wait until morning? I don't know. He didn't tell me, but he often rides off in a hurry. Didn't he at least tell you when he'd be back? No. Sometimes he comes back in the evening. Sometimes he's gone for days. He doesn't want to talk about it at all. I heard he deliberately rushed the ceremony. Everyone wanted to wait for Sir Otto von Bergov. He was supposed to be the guest of honor. But Alder was on edge all day. Especially after that messenger arrived. He got impatient and said he wanted to have the ceremony right away. What messenger? He didn't carry any lord's colours, just a rider. He came in, exchanged a few rushed words with Alder, and then rode off again. And a little while after the ceremony, Alder rode off too. Don't worry, he'll be back soon. Nobody will leave a pretty girl like you alone for long. He couldn't care less about me. His father arranged the marriage mainly for the money they're getting from my pa. Oh. I think he really loves you. During the ceremony, he was gazing at you like an apparition of the Virgin Mary. Then why would he disappear right after? I'm probably the only bride ever to be abandoned at her own wedding. I'll be a laughing stock. Oh well, I've already cried buckets. I could... That doesn't sound like a good idea. A bride is supposed to be chaste, fragile, pure. And the groom is supposed to at least be present, for God's sake. And where is he? So, are we drinking or not?
Oh, I wanted to congratulate you anyway, so good luck. Eldöntötte. Good health. May you soon have a healthy son, and later at least 2 daughters. And may... Make it short. Ja, a Deeple amúgy az jó. Here's to you. Amúgy a Deeple amúgy is az volt a fő izé, amit használtam én is. Oh, fucking hell! Fordító. A Translate Google-ös, az Google-ös Translate az Hey, fuck off, man! You wanna fuck the bride, huh? It's not what you think! What are you doing, you drunken fool? Hopp. Bulli van. Someone's been coveting the neighbor's wife, eh? Bollocks! Not that I blame you. You might have waited until this all went home. Genyó, hát így kezdtük a játékot is, kinda. Akkor mehet tovább, vicsa, 5 hónap, kösz szépen. Ja, lurkolj, nyomod, jó melót, még meddig? 3:30 van. Én ezt tudtam ki leghamarabb, az biztos Isten. Gyere ide, pofonért! Az anyád. Hívd leg, bakker. Jó kis esküvő lett ebből. Az üssétek ti is, ezt már szeretem. Az anyádat. Az anyátokat. Kit kell kiüssek még? Téged is? Gyere ide! Bam! Ajajajajaj. Itt kell még kiütni. Jelentkezzetek. Téged? Hátba is ütlek. Persze. Jó sokat kapsz. Hogyne. Visszatérünk hozzád egy kicsit. Bám, te is egyet. Van még valaki? Persze. Ide is egyet azért. Mindenki tudja, hol a helyen. Na. Ki tesz rendet? Valaki tegyen rendet. Quickly, for the love of God, sort out this rabble before they turn everything into firewood. Persze. 1 óra azt itt se vagy. Jó van az. Kis bonyol kellett a végére. Jó is az. Jézus ereje. Keményen nyomják. Ez kik ezek? Lehet tudni. Őket ismernünk kéne? Cursed luck. Igen? Ő volt, aki mondta, mit csináljak, hol menjek, ilyenek? Well. Distinguished guests. For the love of God. Does it have to be him? Trust me, friend. Oh, thank you, Jesus. We need to have a word with you. Would your graces care to sit? I think not. Hello, Senom. What brings you to my humble rectory, gentlemen? Are you all packed, Godwin? I heard you got kicked out of your humble rectory. Dick vele vagy, és én vagyok? So who do I owe that to? You wouldn't have had anything to do with this, would you, Hanush? You've no one to thank for that but yourself, Godwin. If you hadn't been living like an animal, you wouldn't be regretting it now. You're wrong, though. I don't regret anything. And I trust you won't regret hearing us out now. We have a
secret mission for you. I'm all ears, Sir Radzik. Do you know about Lord Capon's mission? Yes. I heard a word or two about that. Where was it you sent him? Trotsky? Yes, to Sir Otto von Bergoff's castle. Royal Chamberlain von Berger. The League of Lords fella. You know more than I'd expect from you. It doesn't surprise me. I also know that Trotsky is Yes, about 3 days csak nem tudtam, hogy vele is lesz valami továbbra is. The young lord should have been back long since then. Egybe se vele játszottunk, azt hiszem. But he's not. Nem tudom, hogy ott is 2 volt-e, vagy hogyan van. And now you want me to find out why he's not here yet. That's right. You'll go to Trotsky and see if anything's happened to him. Why don't you send Henry after him? As far as I know, he's always done a good job for you. That's exactly why he went with Capon. So it's more serious than I thought. All right. I'll do it. Well, that went better than I expected. Oh, don't get ahead of yourself. I won't rest until my nephew is safely back in Perkstein. When should I go? Right away. Fuck! Did they have to lock us up in here of all places? I have a feeling these walls are moving. The cell is getting smaller and smaller. Can you hear me? Let me out! Hey! Hear me! Give it a rest. No one's coming. I feel like we're going to be crushed here. Don't worry, we won't. Any crushing will be done later by the executioner. Oh, what a relief to hear that. Listen here, Henry. Hát de ringes. Well, Van valami videóról? That I'm glad to see you again. Henry? Oh, it sounds like the great Sir Hans Capon is getting ready to apologize. But why? Well, because I'm just sorry, I suppose. And nevertheless, Henry, I wanted to say that, well, you were right. I behaved badly. Awfully. All right. I accept your apology. All water under the bridge, eh? Old pal. Thanks. So, what were you getting up to the whole time, anyway? I was working in the blacksmith's forge in Takov. Oh, well, lucky for you, you have a trade you could work at. Sort of. Most of the time I was actually chasing after lost carts or scrambling over the rocks looking for hermits. Well, at least you weren't bored, eh? What about you? I also stuck to what I'm best at. What, boozing and whoring? Fucking hunting. You were poaching? Only commoners poach. I was hunting in the territory of another noble. Without his permission, admittedly. But that's a capital crime. Ah, bollocks. Nothing to worry about. Heaven help us. Shh, quiet. There's something going on outside the door. Have you seen Captain Thomas? Yarrick says he's in a bad way. He's right. Them fuckers cut him up good. Last I heard from Father Nicodemus, though, was that his wounds are healing. Aye. Only he's been struck down by a fever. And the Sawbones is away with Sir Otto. Good God. Captain Thomas! Yes! He met us before we reached the pond, didn't he? We showed him our letter. But he's in a fever. You heard them. Oh, we'll deal with that somehow. Hey! Leave it be. Hey! Open up, you rabble! We're messengers from Ratai. Your captain can confirm it. Do you hear? Again? Those damned fools won't give us any peace. Come on, fellas! Be reasonable! We're envoys of the Lord of Lipa! It's about time. Just you wait till Lord von Bergoff hears how you treat a noble. You, come with me to the courtyard. Chamberlain says we ain't gonna waste bread on you for nothing.
we've got a job for you. What about me? I want to talk to the captain right now. You want to talk to God, fella. You're getting the gallows for poaching. What? You can't hang a nobleman. Jesus, wait! Hear that? That bell's tolling for you, mate. 12 more times, and the priest will come for you. Hans! But you can't! Hans, don't worry, I'll fix it! Move it! I'm a nobleman! Do you hear me? I'm a noble! I'm Sir Hans Capon of Bergstein. Komoly? So, if you want to get out of here, you'll have to make amends and work off your debt. For a start, you can carry all the charcoal from this wagon up to the store. Wait, though. What's going to happen with Capon? With that madman? He was poaching, so he'll swing. But he really is a noble. Ain't you a bit old for fairy tales, son? Once the bell tolls for the 12th time, it won't matter a damn who he used to be anyway. If you want to do something for him, pray. Your Captain Thomas can testify that we're envoys from Ratai. Don't you say a word about our captain. They moved him during the night to the chapel at the very top of the Maiden. Az GG. Hú. And can I go there? Don't fucking annoy me, fat. What? We will not. What happens when I'm done with this? What do you reckon? You'll get another job. And when there's no more work for you... That's all? Aye. Lord von Bergov is strict. But he ain't a tyrant. But poaching now... Do you always ring the bells before an execution? Aye, it's a local custom. They say back in the past, the local lord slept through a scheduled execution, and they had to release the condemned man. Don't worry, that... What about my things? You took everything away from me. That's what happens to people in jail. When we set you free, you'll get your stuff back. In the worst case, we might keep something to cover the damages you caused at the wedding. Got it? Got it. Az komoly, tele voltam lóvével, ezt kérem vissza. Nem, hiába dolgoztam meg érte, genyó. Csak úgy poénból. Closer to God. Either the good Lord will help him, or take him to his bosom. And ours... I'll get to... Good lad, or sinner, or go down. No... Yeah. Na, hadd nézzek itt meg ilyen videókat. Videókat. Hol van? YouTube. 9 perces. De igazából feltekerek, mert hogyha egy Elden Ring lesz, igazából annyi, hogy 3-an. Igazából sok minden változás nem lesz, annyi, hogy egy jó Elden Ring lesz. Új bosszok, meg ilyenek. Jó, nem is nem nézem, mert amúgy spoilert csak akarok, meg amúgy még több minden, nincs sok minden nézni rajta. Igazából jó lesz, akkor remélem. De nagyon rossz nem lehet, XD. Na, hozok inni amúgy, mert tényleg most már kéne innom. Jó. Tudjuk, hogy hány fok van?
Odakint hány fok van? Mert csak szállingózik a hó. 0 fok. Nálunk szállingózik a hó. A fuck? Vágjátok, amit mondok? Hí. Jaj. Igen, kinéztem a konyhából, és kicsit már fehér a fű, meg szállingózik a hó. XD. Komolyan, Kenny. Nem szeretem a havat. Vagyis hát amúgy a havat nem szeretem. Hova kell mennem? Hanem, hogy igazából annyi, hogy hova viszem én ezt? Be? Fölmeshet a hó, meg ilyenek, csak bármikor leesik a hó, vagy egy kisebb hó esik, vagy valami történik. Balesetek vannak. Én is szeretek vezetni amúgy hóba, de hát nyilván kell a jó gumi, meg ilyenek. De hogy ez, hogy mindig fújtek itt van. Anélkül is, hát jó. Új blacksmith? Persze. Hát a hóba hogy akarjanak, érted? Hát amikor nem olyan rég volt egy iszonyat köd, jövök haza, alig látok. 90-es úton megyek 60-nal. Még azt is soknak éreztem már kicsit, mert tényleg nem láttam sem eddig szinte. És annyit látok, hogy jön a mögém egy autó, bejön a seggembe és elkezd villogtatni. Hát mondom, te normális vagy? Őszintén. Agyad? Hát mondom, akkor mennyi, előzd meg. De nem előzött meg, mert nem látott semmit. Akkor mi a fasznak villog? Tehát, hogy ez ilyen ember azzal mi van? Édes Istenem, annyi buta ember van, ez eszméletlen amúgy. Nem figyelnek, csak az orrokig látnak el, esküszöm. Nem tudom. Nem gondolkodnak. Hát mossam meg magam. Ja, igen. Tehát annyira nem gondolkodik, mi, hogyha nekem kell hirtelen fékeznem, ő nem fog lefékezni, belém vágódik. Ha annyira siet, miért nem megy el, nem tud, mert nem lát semmit, akkor mit csinál? Annyi hülye ember van, hogy az eszméletlen. És az ilyenek miatt van másnak problémája amúgy, de hát ez ilyen. Az nem lehet mit kezdeni amúgy sajnos. Bolondok. Hát ja. Szörnyű amúgy. Cipelek. Nekem másik kedvenc sofőr stílus, amit nem tudom, hogy mondjam, emberfajta, amit kedvelek, az amikor 90-es úton megy 70-80-nal, 80 még okés, és egy tök sima egyenes út amúgy, hát és akkor mondom, megelőzöm. Nem vagyok nagy előző, de most 70-nel megy előttem 90-es úton, megelőzöm. Kezdem előzni, és elkezd nyomni, ugye,
mert hogy akkor ő vagy fölébred, vagy én nem tudom mi van az agyában olyankor. Ne előzzük meg senki, vagy én nem tudom. Nyilván megelőzöm úgyis, hogy 110-zel kell megelőznöm onnantól, de hogy az ilyen embert is kiütném, az biztos. Nem normális amúgy. Volt már olyan, hogy lefékeztem és visszamentem mögé. Volt már ilyen is, mert hát inkább a béke, így vagyok vele. De az biztos, hogy kiütném, hogyha lehetne az ilyen embert amúgy. Ezek nem normálisak, ezek nem tudom mit gondolnak amúgy. I finished hauling the sacks. What now? Nem normális emberek vannak. They told me to think up some job for you, so you wouldn't be idle. So if you want to pass the time, go ahead, but do it sensibly. Well, I'd say there's plenty of work to do around here. Aye, but I've only got work in the forge, and that ain't for everyone. Well, I'm a blacksmith too, even if I don't look the part right now. Oh, really? Aye. Then you might actually be some use to me. At least I wouldn't have... I'll tell you what, go to the forge. The fire's gone cold. I haven't had much time for, well, the trade. So fire it up and make some horseshoes for Kabak. Our groom, always bothering me. Amúgy fölös, mert nem tudsz fel mit csinálni. And there's only one nag stabled here now that his lordship's away with his men. All right. How many should I make? How many legs? Well, it depends. Usually 4, but once there was a 3-legged foal born in our village. All right. You're a fool, but maybe... But a horse has... Aye, but Kabat's missing just one. One. You'll find everything... All right. And now when it... Jó lesz. Most tudom, hogy a quest az mit mond pontosan? Optional. Get to the Thomas, az nem optional. Take out the horseshoe, optional. Ezek meg sidequestek. Jó. Igen, van sok, ilyen elég sok amúgy, az ilyen fölébredős ember, vagy nem tudom. Fura emberek ezek. Ezt már tudok csinálni amúgy. Mit kell még? Vagy még vagyok itt? Ja, itt lehet csinálni? Jó, go. Hát ja, csak ugye erre meg rájön az, hogy ugyan beszéltünk a havazásról, hogy havazik, csúszik az út, mert friss rajta a hó, hiába van jó gumid, az kevesebbet csúszol, és látod, hogy valaki a seggedben van ilyen időben. Hát, gyerekek, én nem állok meg, nemhogy ő, idióta. Hát ja. Én vagy azt sem, hogy még lassabban megyek, hogy megelőzzön amúgy. Hát vagy nem tudom, gyorsabban nem megyek miatta nyilván. Patkót csinálni, mert nehéz átállni. Nem ezt akartam. Hát gyorsabban nem, jaj. Most felhevítettem, majd idehoztam. Where's that fool of a blacksmith? That miserable blacksmith. Where is he now? Szóval, Gyuri. YouTube. Nézegesd.
Apa. This is almost done. Komoly lesz, igen. A felézeti kamera amúgy jó cucc. Az már én is nagyon régóta gondolkodom. Sose veszem meg, most csinálom meg. Nézzük, Craftsman. You give it take less damage, az jó. Bows and crossbows that you repair yourself. De olyan rossz amúgy. Ez whatever. Ez is jó. Legyen ez. Egy pontom volt. Vagy kettő. Egy. About that horseshoe. Well? Yeah. Well, what are you standing around here for? No. You told... You're a smart one, eh? Well, he's our groom. Most likely, just between the two of us, he's a... Brought you those horseshoes. I mean, horseshoe. That took long enough. I've only got one horse here and I've got nothing to shoe him with. And you know who gets in the shit over it? You? Exactly. Mistakes are punished here. So either I'd end up reduced to beggary, or I'd have to go back to what I was doing before. And I wouldn't like that. What did you do before? You're a bit inquisitive, ain't you? Well, I get the feeling you're actually proud of it. Let's just say I haven't always made an honest living. Is that enough for you? Not quite. I'd also like to know if you've still got any tools. I might be able to find something, but I'll tell you, it won't come cheap. Isn't there maybe something I could do for you in exchange? Well, since you're offering, I lost something playing dice, and I'd a very nice... Who did you lose? Father Nicodemus. Pop. Don't worry. But with no trouble. Naturally. A kabátnak a rózharját kell megkeresni. Rózhar, ugye? Good day to you. I'm Henry. My name's Votava. What are you here for? Votava, dude. Nothing much. I tried to rob a house near Tahov. I was sleeping in the woods for a week and I wanted to get at least a slice of bread. Only instead of bread, I found a pitcher of mead. So, I says to hell with it and I poured the whole lot down my neck. Then I slept like a baby, and if the bailiff... And what can they do to you? What do I know? I've spent some time in the stocks. That wasn't too bad. It's worse in some places. And now I'll be hauling here for a while. And then I reckon they'll kick my ass out of the gate. Sounds to me like it's not the first time for you. My neck has graced half the stocks in Bohemia. And one or two in Moravia too. The worst are the new ones. They've still got splinters sticking out of them. And that ain't pleasant. Once in Rumburg, they had brand new pine stocks. That was fucking awful. Fucking awful, mate. It seems to me you know a thing or two about... well, a thing or two. Does it show that much? Well, what do you need? I need to get inside the castle, and it's likely I'll encounter some obstacles on the way. Like locks, eh? I'll give you a piece of advice for nothing. I've kept myself... If you want to rob the nobility, you might as well take a noose... I'm not planning to steal anything. Well, that sounds pretty odd, but you're in luck.
There's a certain group. We did a job together near. Ah, right, Kabat. See then. Do you know how I can slip inside the maiden? Aye, friend. What? Oh, no, I mean the maiden tower. You're a barrel of laughs, but if you once it Doubt you. has it. Yes. I'll be going. Sure. I'll be sure. Pick up, pick up. Servus. It seems like you'd be glad to... Alle jaktan honest, my friend. The die has not, so I'll be quite glad if you join me. I heard you have a certain turquoise rosary. Aye, it belonged to Kabat. Miket szétvert genyó. Though belonged is a strong word. How do you mean? Kabat is known for having some peculiar things in... Hang on. You're saying you don't mind holding on to a stolen item? And who should I give it back to? I doubt Kabat will tell me who he took it from. Besides, you've got to admit a rosary belongs in the hands of a servant of the law. Once its owner turns up... Or lose it in a game of dice. I'm a priest. Let's play for it. Certainly. Why not? As long... Maybe we better leave it for now. As you wish, friend. But if you... Huh? Do you know where Captain Thomas is? It's true, son. It doesn't look good for... I'd like to pray with him. A kind thought, but you can't get to Thomas. Why can't... You know, the castle chapel is an important... Like you for... Naturally. It's certainly... Jó. Why did... The surgeon is away with Lord von Berghoff, and Thomas has got considerably worse. I don't like to say it, but... Unlucky. I'll be going. Go. Kéne pénzt szerezni valahonnan. Lehet kilapom az öreget. Ó, jaj. Jesus. De nem vágnak semmit ezek a hülyék. Az elég jó szord. Ezek mikor mondítál meg, te hülye? Jó lesz ez. Jó, akkor... Some leftovers. The kitchen's up top. I don't think there's much there, though. Jó lesz. Ez mind kaja? I suppose you're waiting here for a bite to eat. Damn right. Like, I know they're preparing a banquet for his nibs, but they could have left one cook here, or at least a bit of... I can see if I've got anything to eat on me. Hey, I need some... You might be surprised. Thanks. You're welcome. Így elgenyó.
Új, ez mi? That's not a matter I'd like to deal with. Ne, surrender. Easy! I surrender! De mit? First bell. Meghaltam. Another 11 to go. You can't say you weren't warned. You can't just loiter around on other people's property. You'll pay up and show me whether you stole anything. Otherwise... Azt a kutyafáját. Look, can you keep a secret? What are you talking about? What secret? Szavazzik, ja tényleg többieknek. Én nekem minden Where are éredi. you going with this? You're testing my Főni még patience. nincs otthon, like szerintem. Yesterday, I met this pretty girl. She makes yarn. And you know what they say about girls who work with spinning wheels? No. What? They're really good in bed. That's a good one. Well, this yarn spinner, she was very afraid her mother would find out we planned on meeting. So she gives me these complicated directions on where to meet her. At high noon, I stood at the shadow of the tallest linden tree, and step by step, I set out. Allora. Then all of a sudden, I look around and realise I have no idea where I am. The girl's nowhere to be seen, and people are yelling at me. That girl made a right fool of me. That's what you get for thinking with your prick. Aye. I've had enough embarrassment. All right then. Közgenyó. Kibeszéltük. Guard? Must you interrupt me at my prayers? Sorry to bother you, but I heard... You know Thomas? Where from? Well, that's a really long story, but I heard what... Talk? What do you expect to hear from him? Thomas is lying in a fever upstairs in the Maiden. It don't look good for him. The bastards cut him up good. Just knew. Poor fella. And if that wasn't enough, they stole his rosary too. Barbarians. I heard that that priest of yours has the rosary. Nicodemus? Yeah. I heard he won it from Kabat at Dice. That sounds like him all right. Booze and dice. And consorting with that thief Cabot too. Well, I suppose he should give it back, right? He certainly should. Should I deal with that? No, no. I'll sort it out with him myself. But you did the right thing. Maybe that rosary turning up was a sign from a... Could I? Aye, come with me. I understand. The Sawbones was a little reluctant when I told him I wanted to carry Thomas upstairs. The wounded are supposed to lie as close to the chapel as possible. Everyone knows that. Years ago, I heard from a man that something similar happened in Strahlenberg during the Margrave Wars. The Burgrave of the castle was seriously wounded. An enemy rider stuck him with a spear like a pig on a spit and pulled him halfway through the woods. No one thought he'd live to see the morning. But the castle chaplain, Petronel by name, ordered that the Burgrave must be close to the Lord when his... Savas. There's this really high tower in Strahlenberg. The locals call it the Trumpet, on account of how it seems to get near the top. I saw it with my own two eyes on the road to Krakow when I was escorting Lord von Burgo. Yeah. When they took the Burgrave up there, spear and all, on Petronel's orders, the next day they were amazed. The Burgrave made a miraculous recovery. They say an angel descended there at night and pulled the spear out of the Burgrave. Annyi hülyeséget beszélsz. Ever since then, they keep the spear on display at the castle. I understand the Sawbones. He didn't want to make it tough for Thomas, because climbing up to the Maiden ain't easy. Only the fellas in me figured it was the best thing for him. I'm sorry. Megyünk a lépcsőn. Hova megyünk még följebb, Genyó? Az ilyen magas? Ha nézzek csak itt. Ej! Ej! Ó, jól néz ki. Hello! Ide, de mi a bánat? Ezt mind meg kell várnom, míg föllépcsőzik. Menjél már. Careful.
Jaj, de jó lenne mély vízben ilyen látványokat. Igen. igen. Ez főquest amúgy, amit most csinálok, nem? Careful. Greetings, Adela. How's he doing? Pardon me for disturbing you, miss. If you want to pray, go somewhere else. The chapel is closed. Unless you're a priest. Ide fölhozzák a beteget, ide fölhozzák, meghal. Anyag. My name is Henry. I'm Adela, Thomas's sister. What is it you want, Henry? I need to talk to your brother. No chance of that. He's been lying in a fever for 3 days, and the surgeon is away with Sir Otto. Unless he returns soon, Thomas won't Tudnék be kocsvasztani neki innivalót, csak mondom. Maybe I could help somehow? The only one who can help now is the priest. And I don't want to sound gloomy, but all he can do is pray too. Just the same as me. Where's the physician? He's with Lord von Berghoff. When Thomas started to get feverish, he left some concoction for him. He was only meant to be gone for a while, but it seems they got stuck somewhere. I don't know. Anyway, the concoction ran out. Én tudok concoction csinálni. Any other physician here. I actually know a bit about medicine. Really? You don't really look the part. All you have to do is tell me what's in it. If I knew that, I'd have brewed it myself. Not even our surgeon knows. Unlucky. He does everything according to his books. He uses some medical manuscripts, whether he's treating people or livestock. And where is this book? How should I know? Probably in his chambers, in the crone. I'll have a look there then. But no one is allowed there. I'll figure it out somehow. Why do you want to help us? Well, unless Thomas recovers and testifies that me and my friend are messengers from Ratai, then my friend will be executed. You mean that poacher who's to be hanged? He's a noble. Sir Hans Capon of Perkstein. The whole thing is one big misunderstanding. And only Thomas can sort it out. I'm a bit bewildered by all this. But all right. The main thing is, I want Thomas to live too. Yes. Aye. You're right. I'll get going then. I don't have much time, and neither does Thomas. Go. And thank you. No worries, miss. Careful. Na, most menjek le? Erre mi van? Hello? Ez 1430. Mikor mentett el? Most mentett el? Jaj, ne! Na, szevasztok! Hello! The second toll for Hans. A hülyék. Na. Mire elég meghal mindenki? Kenyú. Áj, ez kemény lenne kiütném ezt, nem? What? You don't fight with
shards, you fool! You Jesus! Christ! I'm hit! You still resisting? Wanker! No chance. You're done here, you crook. You don't fight Mi van már amúgy? Hát mennyit bír? Azt akartam volna amúgy, nem tudtam elkapni. Van már faszom. Everyone to me. And he'd like to pray with Thomas, if you don't mind. I don't mind. All right. Hát megpróbálom még egyszer amúgy. Nehéz, mert nagyon ilyen, nem is tudom, fél szeken volt kattintani amúgy. De hányan vannak ezek? The second toll for hands. Most sikerült. Kíváncsi vagyok, hogyha beöltözök igen katonának. Akkor mi történik amúgy? Lehet, hogy elrip, de... Kíváncsi vagyok. Hogy megcsinálta a játék ezt így. Elég vicces lenne amúgy. Most elmegyek mellette. You must have stolen that from us. And now you're walking around with it on. Surrender at once! Show me what you've got. Fine. I'll make you surrender. Punishment by the... Neki. Nem így működik. Igen. Most már kiütöm. Hát vagy meghalok. Christ! Shit! Do it! Üssé, ha mersz. Jesus! I'm hit! Don't think I won't cut you to pieces! You're no match for us, fucker! Punishment by the blade! My favorite! Haverunk fölébredt. És nincs semmilyen most. No you wanna try me? Haven't you had enough? I'll kill you on the spot if you don't yield. Vissza fogom tölteni, csak kicsit hadd verekedjek már. Jaj, ganyó. Azt jó van veled, ez mi van veled? Azt a kurva. Igen, balról ütnek végig amúgy. De amúgy el lehet menni innen, amúgy. Anyádat.
Jézusom. You can't stand up to this. Punishment by the blade, Állj már innen, hülye. Come on then, or I'll kill you. Jaj. Jaj. Segítség. Még leboxolnak. Fuck that! Haven't you had enough? I'll kill you on the spot. Apa. Too slow. Punishment button. Ne, másik is itt. Jó van, nem lehet ilyet csinálni. Felismernek, igen. Ezt azért csak lehet, nem? Súgy. Súgy. Thomas, if you don't mind. I don't mind. Ó, leteszteltük. I'll be going. Nem, ez nem egy hitman. Ez nem egy hitman. Ez mi? Exotic Wood. Menjél csak le innen. Hadd nézem ezeket itt. The second toll for Hans. Excuse me. De nem mehetek, jó? Bocs. I betű? Valaki looking for me? De miért? Ó. Gyerek észrevette, hogy loptam? Azt tudom, hogy honnan jöttem amúgy. Ja, innen el. Nem a kis kaját. ETS-em? Hát lehet, hogy újítani kell amúgy a licencet, de nem tudom miért nem újítják meg magukta, miért kell mindig írnom nekik egy rohadt e-mailt amúgy. Ezt a részét nem értem. Hely. Ami opció, mert minden évben el kell játszanom velük ezt. Jó, valaki tüsszentett. Ugrosan? Hopp, pici láda, de nincs. Itt lockpick? Nincs lockpickem. Erre jöttünk, gyerekek, nem tudom. Innen jöttünk? Jó napot. De itt van Ulrik. Sir, I want to ask you something. You? What are you doing here? Christ, first you cause mayhem at another. I noticed, sir, that something is troubling you. I could help you. How could a vagabond like you help me? Sir, I might not look the part, but I've read a lot. Don't waste my time. Spéciés de keep it, sir. Looks can deceive. As it happens, for example, the etymologies of Isidore of Seville, the writings of Abbess Hildegard of Bingen, and the Herbarium de Horis Sanitatis, De Materia Medica, and others. Well, you... Anyway, I'll examine you. Yes. With your permission, I'll examine you, sir. What? Here and now?
Don't worry, I'll just have a look at you. You don't have to lie down or strip. I'm glad to hear it. When it comes upon me, I sweat a lot. Your eyes are all right. Do you have ringing in your ears? No. Do your hands shake? Well, I'm not the youngest, but it's nothing too bad. Did you get advice from anyone about it? Have you tried anything for the pain? Well, I talked to our surgeon. He just said it was odd and told me nothing more. So I went to Kolin to see Professor Joachim Bavorsky, and he advised me. Yes? What? It's a little awkward for me to talk about, I must admit. Master Chamberlain, I'm here as a practitioner of the medical arts. You can rest assured that whatever you tell me will remain between us. All right. The professor spoke at length about Jupiter and the houses, and then he told me that my bodily humours are out of balance. I would expect so. And what did he recommend? Well, that I should get more silver into my body. So I wear more silver jewellery, and when there's a full moon, I go to the meadow here. Really? No, but there'll be a full moon. I understand. Tell me, Master Chamberlain, does it hurt all the time, or does it come in waves? No, not all the time. More like I get attacks. Uh-huh. And these attacks, have you noticed whether something sets them off? Well, it's worse when I get upset. And does it get worse in autumn, when it gets colder? Yes, it's usually worse in October. Then I don't even have to get upset for it to start. Tell me, sir, what do you usually eat? Well, I often eat from the banquet table. So, a lot of roasted game? Yes, and pâtés, goose, duck. I dine as befits my status. I see. Sir, I'm afraid you have a stomach ulcer. If it's not treated, you could even die of it. Good God! What should I do? The main thing is a strict diet. No fatty or heavy foods. In other words, nothing from the banquet table. You have to eat boiled white meat, poultry or fish, lots of vegetables, and gruel. Gruel? Like a... Yes, like the common folk. And another thing, you mustn't get angry, under any circumstances. What? I mean, what? That's the way. Hát kicsi szünet nem ártana, de nem olyan nagyon hosszú amúgy. Can't you get me that potion right now? I don't have the required remedy, but I could brew it. Only, I don't have the apparatus for that. And also, I could use some medical literature. Don't worry about that. I expect you'll find everything. It's upstairs in the Crone. That's the second tower. Now, I think so. But I was told to stay only in the outer courtyard. Trouble? I'm the one who has trouble. All right. I'll go and get something. Good. Quick. So... Hejha. J betű? Otto will be back any time, so make sure everything's in order. I don't want to see any idling here. Izéd van, Peti. Telekom? Nem, nem tudom, Telekom szenved mostanában, egy jó ideje. Ja. Ide bemehetek?
Hát ha nem is, van itt most már egy save potim. Akkor én ezeket itt most. Én ezért használom most. Mi a neve? Waterfox. Waterfox. Torch. Akkor ide kell jönni. The third toll. I better get moving. Mi a K? Say, I heard some interesting books arrived here from Prague. Let me stop you right there. Preparations are underway to execute a poacher. I don't have time to worry about a book right now. Stop by once the lad is strung up. Ja. You? What in God's name are you doing here? Oh, hello. I need help. Who doesn't? I still have to clean out all the Ez a csaja fireplaces in the izéből room. legelején a kart mellől elkaptak, azt elengedtek. I don't know or care. I have to find medicine for Captain Thomas. Otherwise he'll die and my friend will be executed. Thomas. I brought water to him in the tower. And I can tell you he is beyond help. That poor sister of his. Well, you look like you know your way around here. Maybe you can help me. Why should I? Because we're birds of a feather. How do you mean? Well, let's just say we both go where we shouldn't be going and take things that don't belong to us. Oh, really? You must be mixing me up with someone. I just clean up here. And you don't look like someone who knows much. Really? Didn't you lose a comb by any chance? What? How did you... How? I know a thing or two. So, do you believe me? That was pretty good, I have to admit. And now give it back to me. As you wish. And now I'm sure you'll be very happy to help me. All right. If it's medicine you're after, the surgeon has a store across the corridor. There's all sorts of junk there, but there's one chest where he puts stuff that he hasn't used up. He locks it carefully, but you might get lucky. And what if there's nothing interesting for me in there? Then tough luck. But you can go and have a look at his records. That crackpot writes down everything he does. All right. And now get out of my way. Jó nagy izé vagy te, Pátkáni. Menj csak ki. Hadd nézzem itt ezeket. Nincs lockpickem. Pátkáni. Hopp, szólt Péter.
Nincs pénzem, mi? Nincsen egy lockpick valahol, Ganyó. Ezek hard lockpickek? Good luck. Nem megtanultam valamit amúgy? Várjál. Jó sok lopott cucc van nálunk. Most megtanultam az izét? Valamit? Digestive potion. Kell csinálni neki? Hát csak mi bő? Fever tonic. Stomach potion, de nem van, nem. Egy painkiller potion van. Fiu. Nem ez a stomach potion. Meg a fever tonic, az mi kell? De hogyan? Ki kéne lockpickeljem azt a izét? Vagy ezt mi? No, don't have lockpicks. Oj, bliat. Christ, it's hot out. Jaj. 1,6 grosen? 1,6? Te hülye vagy? Bocs. Szavasz. Hát de most nincsen lockpickünk. Itt nem is találtam. Ez már egyik. The fourth bell. Jaj, fourth bell. Jó, hát ezt nem tudjuk megcsinálni, mert nem, nincs lockpickünk. Ez pénz kell. Akkor gondolom E. Veled mizu, semmi? It was nice. Dick Wojtek. Good food. Hey, Wojtek. Can't you see I'm I ain't seen you here. I'm Henry. It's great to have some new lads here. Oh, aye. I wouldn't want to. Me neither. But all I care about... I'll just finish what I'm Are you also helping Wojtek's uncle? No. Just like with Voight. A punish? Aye. What? Ah, that... You Oh, thanks. A cunt, if anyone. Don't worry. I'll... Yeah. What about those... Shh. Not so loud. Let's see what you've...
Lockpicks. 13. Van annyi. El tudok adni neked dolgokat, amiket én most itt találtam, a cipőmet. Ezt el lehet adni? I've got a feeling you're trying to sell me stolen wares. I'll have to knock that off the price, friend. Let's agree on a price. No deal then. I'm done, Az baj. No, that looks like it's stolen. I won't buy that from you. Mit? What about the... Shh. A pénzemet? Let's see. Pénzem is stolen. Olyan is van. Hát jó, hogy az. Thank you, and a good day to you. De vettem most nem egyet. Na, van egy picklock. Lockpick, pick, puk, puk. Megnézzük mi ez az elbetű. Why? That one that serves him. Ja, az olyan a végén van, ganyó. Lehet amúgy, lehet. Nice. What can I do for you? What do Oh, well. God be with you. I was told... Nice timing. No. That ain't worth a damn to me if I got the job of... But there's... I could help you with that. You could. Well, that... Sure thing. Nálam van az ax. Ebben van benne? Hopp, és pénz is van. Sharpened? Hát ez nem annyira sharpened, de mindjárt meg sharpeneljük. That's one sharp blade. Jó lesz. Ebben profik vagyunk. Here it is. Sharp as without your... And then the execution would be postponed. I doubt it. We're not going to make a show out of it like they do in Prague. But someone would have to get their hands dirty. Ugye volt a wedding, mi az? Anyway, thanks. I can't afford to fuck things up today. The Chamberlain is as tetchy as the devil. Isn't he always? Aztán a legvégén volt egy kis félreértés, meg bunyó. Szétvertünk mindenkit, és bezártak minket, és most itt vagyunk benne a kastélyba. Le kell dolgoznunk a büntetésünket, és viszont a csóka, akivel legelső indult a játék is, ez a Sir Capon, ő viszont izét csinál, poacher volt, ugye, az azt jelenti, hogy a vadászatlan állatokra, amik a király tulajdonában voltak, vagy vannak, és hát nyilván azt nem szabad levadászni, eladni, stb. Azt csinált, és most fel akarják akasztani. Úgyhogy nekünk meg minden szart kell csinálni, hogy megakadályozzuk, hogy felakasztják. Ennyi, röviden. Would you happen to... And what would you I want to pray in the chapel. What was Binyek after in the... Nagyon röviden ennyi. Most szenvedünk mindenféle szart csinálunk. Wouldn't give him what he was after in the hay,
and wanted a fine feather bed. And did he succeed in getting in? Aye, he did. And from... What does that mean? That then... Indeed. You don't mind? No, a fellow... On we go. Yes. Aye. Farewell, my friend. Jó, akkor van egy kis... Mennyi lóvink van ezzel? Nem sok. Itt mi van? Az egy lockpickem van. Ezt nem használnám el izére. Médiumra, mert az nem fix, hogy megtörténik sajnos. Easy? Easy az jó. Hát mondjuk ezért nem érte meg. Nem meg sokat lopni, mert az, ha egyszer bajba kerülünk, az vége van. Tele vagyok egy lopott áróval. This property belongs to someone else. Ja. Hey, man. The bell's ringing for Hans the 5th time. What about those? Shh. Let's see what. Mert adni neki izét? Semmit amúgy. Adom a cipőmet. Még egyet akarok venni. Nem fogok tudni, mi? Take care. Hát nagyon sok időm nincs, ez a baj. Akkor ezt meg ezt nem is próbáljuk. Mi a H betű? Ja, öregnél, kockadobás. Hát. Az jó. Ja, transferol. Ilyet nem tudok csinálni, mert mim nincs. Valami nincs. Ja, mindegy, akkor ezért tudok csinálni. Mondom, azt ki kell lopnom az öreget jobban ott másik szobából is. Fever tonicot tudok csinálni viszont. Hogyan kell ezt? Wine. 3 Fever Fuel. Ginger. Egy ilyen fever valami. Bele kell rakni és 2-szer megforgatni benne. Zsa. Egyet vagy 3-at? Nem, 3-at. 3-at kell belerakni. Ja. Wine.
Aztán 2, jó. Nem szabad elrontani. 2 ilyen. Hoppá. Jó. Következő lépés. Kell egy darab elderberry leaves. Azt csak hozzáadom. Aztán a 2 gyömbért is. És ennyi. Várja, de ezért elderberryt azt szét kell ütni. Ja, mozsára. Az elderberry ez azért bonca, nem? És 2 gyömbér. Csak úgy simán. Ja. Kis boncát kérünk. Finom lehet. És ezzel kell disztillálni kell. Úgy. The sixth bell. Half the time is up. Angol minden berry? Amúgy tényleg sok berry. Jó, ez nice. Csinálni akarok gyorsan egy mentőpotit. Ha lehet. Hogy a picklockkal eljátszak. Picklock. Azt a kutyafáját mennyi van. Ezt kell. Öcsöm. Mennyi van? 10 harang? Egy ilyet csak úgy, ugye? Ezt 2-szer megforgatom. Minden bagyau. Bagyau. Belladonna. Tizenkettő? Ja, 10 valamennyi, 10 valamennyi volt. Nem tudom, mennyi volt. Na, még ráérünk, felénél vagyunk akkor. Vele. És egyszer megpirítjuk. XD. Ja. Ja. Valami csárkol, nem tudom mi hiányzik amúgy. Game saved? Ez pont jó is. Hard. Hát ezt nem hiszem, hogy sikerülni fog. Egy lockpickem van? Nem fedett a lockpickem? Vagy valamim? Egy available, reméljük a Thievery. No, alchemy. Raw food, you can sell potions, each portion alcohol, nem, healing potions, if you follow the recipe precisely, the brewing time is perfect. Hát jó, azt csinálom úgyis. Jó, hát. Hard. Szóval ez tényleg hard.
Egy ilyen kis pont. Hát ez gégi. Nem vagyok ennyire jó még sajnos. Viszont... Not this again. What's the matter, good wife? Why are you standing here grumbling? Because of that damn blacksmith. Yeah. I'm waiting here for him like for Judgment Day. The lock on my spice chest is stuck, and Sir Otto will be back any time. How am I to bake? How can the... How do you think? And then he promises to change the lock. Can I help? No, unless you can pick a lock. I know how to do it. All right, I'll wait. Fuck, most törtem bele. Milyen lenne ez? Ezt kell kinyitni? Heart. Áj. And what did you... I got into a... Fuck. I'll be going. Sure. Hol az az öreg? The seventh bell. What the? Where are you sticking your hands, you thief? Fuck. Can we sort this out on our own, or Hold do I on. need to get the Let's bailiff talk about involved? this. What do you think you... Mayor, are they... How about I kick your teeth in instead? Then what'll you do? Ha! You think I'm in the right... Leave me... Picsa. Legalább ezt megpróbálom még egyszer. Nézzük meg ezt most. Áj. Léci. Ez big. Ez nagyon big volt, te hülye. Szép újra. Akarják ezt is? Az annyira szépen vittem az egeret. Ezt nehezebbnek tűnik amúgy. Ez beletörik. Ez beletörik. Ezt nem is próbálom tovább. Viszont így... van izén potima. Annak a hülyének is. Töltsd újra! Menjen már! Nem érek rá, genyó. Megpróbáljuk ezt is? Because of that, the lock... Can I help? Sure. It's in the castle cellars. Follow me. Yeah, but Never mind. What a day. A burn... the roo in the morning, and then the girl told me we're out of venison. I don't know what that gamekeeper's up to. Megőrült. Do know, and it ain't nothing good. And now this. 3 years that lock is broken, and 3 years that good for nothing has been promising to fix it. But no.
After all, I'm just a The seventh bell. You have to kick people's asses here to even get them out of bed in the morning. The lazy bones. Fui! Fúj, azt mondta. Mindjárt adok neked valami húgyot. Ez is igen. De nem mindenkinek, de nekem ez is ilyen, igen. Én nagyon el vagyok ezekkel. Ezt kell kinyitni? Easy. Ez easy. Young man. If you want to get a bite to eat, stop by the kitchen. Az üres lesz. Bocs. Szevasz. God bless. What? Sir. Yes? I have exactly what you need, sir. De lopott? Ez baj? Sir, I'd recommend that you take this digestive potion to settle your stomach. Take it after every meal. And don't forget, a good diet, and do not get upset. All right. Nem baj, hogy lopott, hogy nézem. And now you ought to... Lie down? Me? Sir, medicine. Oh, and another thing. I don't want to bother... Yes? I've always wanted to take a look at your chapel. I'm a great admirer of the master who painted the altar there. Oh, go away. Thank you. The chapel. Ez a chapelje? Biztos, hogy nem a chapelje. Ja, várjál. De barommal még van dolgom. Persze, mindenki. Ennyit futni, genyó. Menjél már. Greeting. What brings... So, are you... Indeed, What did... Certainly not. Although... And isn't... It's not as if we were Roman... Romans? Ah, which... Unlucky. What did... Certain... And isn't... It's not... I never... They sat... Cold. Yeah. Uh-huh. Never mind. May the... Aj. Zamlopás, nem? Itt még nem jártam. Itt még nem jártam, mert itt még van loot. Ez a WC. Haverunk elment már? Próbáljuk kilopni. Hát ilyen 6-ot. Az baj. Rapid finger perkem van, az azt jelenti, hogy ilyenkor nem vesznek észre. What the? Where are you sticking your hand, you thief? Can we sort this out on our own, or We do can I work need this to get out. the bait? Nem lehet gyorsan visszamenni. Are they... Az baj, hogy ez hard, azt mondja. Hang on. I'm sure we can come to some agreement, yeah? I was just fooling around. Nothing against you. I certainly wouldn't want to try anything on a man like you. After all, everyone in these parts wants to be in your good books. Well, we'll let it go this time, but next time I won't be...
Christ, that stings! At least it stopped the bleeding. Mi? What? Mit loptam el? Valami izét. What? Azt tudom, mit loptam el. Jó lesz. Hát nem azt, amit kéne. Szavasz, fater. What if my soul is burdened with... Of course, son. Or take it, William, and you come. Nem vagyok kíváncsi. So, are you still... Indeed I am, friend. Heavenly muse. Maybe... As you wish. So... Indeed. What did you... Certain. And isn't... It's not... Nincs plusz pénzem. Te, menj már innen. Jó, még valamit lehet csinálni. Igazából már csak vissza kell vinnem Thomashoz. Gőzmozdonyhoz. What was Lord Semin's? Hey, Wojtek. Can't you? I ain't. Ezt nem nyomtuk le. I'm ahead. It's. Oh, I wouldn't. Me neither. I'll just. Are you all? Sure. And I'm sure Wojtek's on... I wouldn't want to keep you lads from. Thanks a lot. You should... And now come and give me a hand. De mihez? Ezt nem értettem, ezt akkor ezt a párbeszédet. Hopp, climb down. This is that well that Calder mentioned. Ah, shit. Oh, this was a bad idea. But it seems I won't drown at least. Mi lesz itt? Nézem csak. Eltörött a lábam? Lehet valahogy gyógyítani a lábamat? Megint harangoztak amúgy. Injure left leg. It's the 8th bell. I need to hurry. Nem emlékszem, hogy itt mi van, mit mondott a csóka. Hol vezet ez? Ha megint te vagy ez? Hans! Are you there? Henry! Is that you? You've got to get me the fuck out of here. They want to hang me. I think they're just... I don't know. Unfortunately. You've got to find that Captain Tom. I know, but the captain has a fever. So there's nothing he can... Well, maybe. Henry! Don't talk to... What are you doing here anyway? Not exactly. That's not good. There's a guard just around the corner watching the jail. Can you try and distract him? Sneak into the torture chamber opposite. Opposite? Ja, ez lenne az. Jóhaj! Torture chamber, ez lett volna amúgy? Itt szembe? Ja, ez a torture chamber. Szavaztok, mi helyzet? Are you trying to piss me off? Nem, Surrender right now. de nem tudok surrenderelni. Jó.
Hát itt már voltam amúgy. De nekem mi értelme volt ennek idejönni? Semmi értelme volt idejönni. Ah, shit. És itt elmentette, hogy leugrottam? This was a bad idea. Hol mentette előtte? Ja, az úgy szok beszélni, azt akkor is engedem. Nincs pénzem. A csók az mit vesz meg? Hadd nézzem. Most már van egy csomó mindenem. It was nice. Hát ezt meg... Food and drink. Ezt inkább elzavarjuk. Hey, what? I? It's... Oh, I would. Me neither. I'll just. Are you all... No, just like I. What? You... Oh, Okay. If anyone. don't worry. What about those? Shh. Let's see what. Nem vesz meg semmit azóta se. Hát akkor. Akkor elmegyünk. Thomasnak adunk vissza. Medicine-t. I guess I talk. Nem tudok más, nem tudom mit kéne. Lopni nem lehetett a hülyétől. Lockpickek nehezek. Itt mi is volt? Ó. You've no business here. Are you looking to steal something? Nem. Pöcsömet. Nem tud merre kell menni. Akkor kell lopni, csak nem tudom merre kell menni. That sound? And I thought someone was creeping around here. Amúgy ott lenn van loot? Azt nem néztem. Itt nincsen valami? Nincs. Husságányó. Nem érünk rá. Vagy? Még azért azt... Hopp. Did you get it? Yeah. It will have to be diluted. His fever is getting worse. If this doesn't work, I don't think he'll last long. Jó sokat harangoznak. GG. Nem, hát biztos lesz valami, hát még nálam még is volt időm amúgy. Úgyhogy biztos, hogy ez így nem így lesz vége. Tehát én szerintem most jót megcsináltuk, amit kellett. Ő még szomorú. Érzi a vesztét. Összevarkövetést. Aztán jön. Ez a Han Solo van.
want you all to be vigilant. These days we have all sorts of vagabonds, drifters, outlaws and bandits roaming the country. And we have one of those vermin here today. A fella called Hans, who is clearly not right in the head. A dangerous madman, a brawler, and a thug. The worst of all, a poacher. And so, for the damages he caused to our dear Lord Otto von Berghoff, he is sentenced to be hanged by the neck until dead! Stop! You can't execute this man. He's a noble. Captain Thomas here will testify that we're messengers from Rattay. What is this nonsense, for Christ's sake? It's true. I am Sir Hans Capon of Perkstein. Deal with it, for God's sake! But, sir, the captain... Captain Thomas has a fever. He's clearly delirious. Seize them immediately. You can't do this! I am a nobleman, do you hear? A noble! Get your hands off me! You can't do this! Megjöttek a God. A neve God. Nem tudom, God valami. Godzilla. Lehet Godzilla is. My lord. Godwin, de nem ő, you know? What the hell is going on? It was just a... It's a hanging. You can't hang him. He's a noble. That's for me to judge. Take him down! Ez a izé. And for Christ's sake, Nem, ez a Otto. help me off this horse! Sir Begevon, Bogolong, Otto, Gombolong, Goblin. Hopp. Száján át kélegezhetni. Reggel lett. Genyó. Hopp. Be vannak öltözve. Itt mindenki hülye? Itt? Mindenki. You may enter. His lordship is expecting you. So, you're messengers from Rattay, huh? I was wondering when someone would turn up. All right, then. Let's hear it. My respects, Sir Otto. I am Sir Hans Capon of Perkstein. Mert őt lehet, hogy nem mentjük meg amúgy, vagy mi? My escort. Csak nem. Welcome to Trusky, gentlemen. I'd greet you standing up as befits, but I'm glad I can even sit at the moment. I heard you were ambushed by outlaws. You heard right. Those bastards did a job on me. And I got out luckier than most. Almost all the others were killed, including my page and my surgeon. So there is no one here to heal me, and I will have to inform poor Albert's father that his son died in my service. I hope your health will soon be restored, sir. We shall see. But now,
You tell me what happened here in Herrgott's Namen. Why did my chamberlain try to hang you, Lord Capon? In truth, the welcome we got from your Master Chamberlain was somewhat... how shall I put it? Your Chamberlain's welcome was appropriate enough, considering our appearance, the situation in your domain, and your orders, sir. Ah. I appreciate your diplomacy, young man. Master Chamberlain Ulrich can sometimes be more hasty and passionate than is healthy. And we are glad you hold no grudge against him. Are we not, Ulrich? I regret what happened, gentlemen. Please accept my humblest apologies. Anyway, let us leave this misunderstanding aside and get to the point. As far as I'm aware, Ratai showed no interest in negotiations before, either with me or with the League of Lords. True. Our houses have thus far stood on opposite sides. I should say so. Attacking Brno and Jihlava together with that renegade Sokol of Lemberg hardly inspired our sympathy. But let us leave that aside. Tell me, what does Sir Hanush have on his mind? I am all ears. Unfortunately, during the ambush, we lost the letter we were carrying, so you'll have to make do with my word of mouth. All right. Go ahead and speak. In brief, Sir Hanush, Sir Radzig, and other lords take the view that the situation has got out of control. And that's of no benefit to anyone in Bohemia, neither Wenceslas's supporters or the League of Lords. King Sigismund's actions will not lead to instilling greater order than under King Wenceslas. Quite the contrary. Let us say that maybe. What arises from it? Perhaps. Sir Hanush and the other lords on our side are interested in knowing what the stance of the League of Lords is at this moment, and whether they haven't perhaps reevaluated some things. In other words, whether I might betray Sigismund. I wouldn't be so bold as to suggest that, sir. We are merely interested in whether you would sit down at the negotiating table with us. It's necessary to discuss the future of the kingdom, whether it's to be a common one or not. The future is still a long way off for me, Lord Capon. Nonetheless, Sir Hanush and Sir Radzig are right. There is disorder and anarchy in the land. Bandits riding roughshod all over. As we all know, to our cost. We've had plenty of experience of that at home too, sir. Only a short time ago we had to deal with a similar band. Then you will surely understand that before I begin debating who would be the better king, I must sweep my own doorstep. Only I'm damned if I know how to do that, since those bastards have wiped out half of my garrison, including my captain. If I may be so bold, sir, you're not the only one. We also have a score to settle with them, so Henry and I will gladly help you. Is that so? Now that is what I call the words of a knight, Sir Hans. Right now, we've got a common enemy, so we have common interests, too. So then, sir, may we be of assistance to you? Indeed you may. Perhaps in the end we may really find some common ground. I need to muster sufficient reserves to deal with those outlaws once and for all. I'm summoning my vassals here to Trotsky. And since I don't have many men left to send as messengers, I will gladly accept your help. Just say the word, sir. Ezt írtátok, hogy lesz, nem? You'll go to Nebakov, a small castle, or rather a fortress among the cliffs. The yeoman there, Jaromir Nebak, is an old hardhat and may not be very willing to fulfill his obligations.
It would be useful if Ezt itt megcsinálom, azt mehet. Csak ez hosszú. to Ez a rész. explain him clearly why I need his whole garrison. Hány óra van már? Who is this Lord Nebak? The lord of a smaller house with not much in the way of estates, just a fortress and lands, but he also owns a mill that provides a significant part of his income. His children are grown up. His daughter married well, thanks to Sir Otto. His son is away from the domain, dealing with duties. Sir Otto helped him to acquire an official position. In short, the House of Nebak is more than beholden to Sir Otto for his magnanimous help and support. Thank you, Ulrich. Nevertheless, I suspect Jaromir will not be keen to charge into battle. But that is of little consequence. He has a few good men who will be useful. That will do us. If he delivers, I will regard his obligation as fulfilled. What should we do if he's unwilling to heed what we say? His house has always been loyal to mine. And it has always been more than worth their while. So tell him that I would like it to remain so. I do not expect any great obstacles, but it would be wise to show Sir Jaromir respect by sending him someone of status. He will take his time over being persuaded, and then... I'll get to him somehow, sir. I expect nothing less from you. Is the route safe? As I said, the fortress... Don't worry, sir. Is that all, sir? It's no simple task, dealing with the lower nobility. We'll take care of it. All right. We'll head out as soon as possible. Very well. The Chamberlain will show you where you can put your heads down, and he will supply you with horses. And once we have resolved this little digression, we shall talk about your own mission. Thank you, sir. May I ask something, Sir Otto? Oh. Ask away, young man. When you were ambushed, did you see those bandits? Would you recognize any of them? Henry, don't start with that again. Why do you ask? The thing is, when we were ambushed, I believe I saw among them one of the men we ran up against at home. Oh. What did he look like? Do you know his name? He's called István Toth, a Hungarian noble. He wears black armor, a stocky fella, around 40. I've already told you that's nonsense. How would he be here? You only saw him from a distance, from behind. You're imagining it. And why does this Toth interest you, young man? He was the leader of a band that made trouble for us in Sasau. And he has something that belongs to me. Ah, interesting. Interesting. But I must disappoint you. I saw no one of that description. Thank you, sir. And sorry. I had to ask. I understand. And now I shall entrust you to the care of Uri here. And I shall look forward to the good... Go with God. Thank you for everything. There will be time enough yet for social niceties. Sir Otto has generously agreed to accommodate Lord Capon in one of his chambers. And you, Henry, shall also be accommodated, as befits your station. There, your equipment shall also be returned to you, and you'll find your horse in the stable. Nevertheless, his lordship takes the view that, as a noble's escort, you should have a befitting mount, and therefore he has kindly decided that you may take one of our horses, if you so wish. Oh, ja. Gentlemen, follow me. Atya. Na itt akkor elmentjük. Pogchamp. Jó. Mindjárt jövök. Ó, kis cica, ilyes a macska is. Mindjárt jövök.
Na. Hoztam ételt. Megadtam a cicákoknak kaját. Ja. Nekem a leggyorsabb, vagy mi legközelebb pacit, ami erős, mint a bika, gyors, mint a gepárd, és soha nem fárad el. Az van ilyen ló? Elfogadod? De kedves tőled. Kölyí. Melyik térsre kell menni? Connected. Channel switched. Falu. Falu jó. De nekem magyar a Baldurs Gate, várja. Hát Jogi, még ehetsz is, már lolozgatnak. Ja, tudjuk mikor jössz? Jó az. Az ott lejátszottunk vagy 2 meccset. Találkoztunk nagyon kedves magyar Persze. fiatalemberrel. Be kéne verni a fejét. Igen, persze. Miután felgyújtottad, igen, persze. Ajajaj. Az ilyenek nagyon tudnak triggerelni amúgy. Kinyomtad a csetet. Visszanyomtam, Szerintem jó? ő az. Ó, Istenem, verjük be a fejét. Ja, van Szeged az. Mi kell neked? Trash? Mondjuk. Olyan supportot, hogy Morellót vegyél. Mindegy. Hogy Morellót vegyél, szóval valami Enchanter. Olyan a... Jó. Tudta, hogy te vagy az amúgy. Úgyhogy már autista geci gyerek, azt előbb remake-eltünk, azt végigugatott. De azt én nem is látom, amit írt. Hát már ja, már leblokkoltam. Ja. Leblokkoltam azért. Régen volt olyan, hogy amiket leblokkoltál, nem dobod össze vele, de már működik. Na igen, ezt az embert kéne felgyújtani. Na igen, őt most fel lehetne gyújtani. Megkeseredett nyomorék, bazd meg. A survivor. Been sleeping up there, feeling so high, but too far away to hold me. No, it's not that I ever that lonely, even to me. About me, let it all know and then quick around town. Jó, Kenneth. És a túlra tafkolok, remélem elviszik összecsengőjét a kutya gyereknek. Nem. Mert valahogy ha repairálni. ezért a meccsért 80 pontot venne el a játék is örülnék, ha ez veszíteni. Ezt figyeld, ninjutsu. Azt figyeled, felrobbanok. De robbanj, vagy mi? Nem hagyja abba? Nem csinálja. Not found. Annak.
Milyen faszok monovetés? Teljesen idiot. Az tánc. Az mi? Ez van. Az mi az? Várj. Csináld. Egyet vigyél el. Jaj. Az nyugtassam, bavasz, hogy mi szórakozunk, ez meg ideg bassza, meg az appa is. Persze. Nem rossz. Hát ez leves. Üsse? Nem kell. Te kaptad. Ráütöttél van, akkor meghúzom basically. Jót. Beírom, hogy szép volt a kurva anyád, vagy nem? Nem szabad. LOL. Megőrít mindenkit a LOL. Nem. Emberek. Hát ugyanaz. Minden játékban vannak. Hát igen. Enyémben nem voltak az előbb. Ja? Ott nem mondták, hogy faszt adok neked? Vagy szoktak? Sólyú faszomat. Van olyan? Ha? Ez nem rossz. Volt beszélgetés magyarokkal. Azt mondta neki, hogy ő jól úszik, meg ilyenek. Angolul azt mondta egyik ilyen magyarra, hogy a faszomat. És utána mondta neki, hogy sólyú faszomat. Most megmutatta, hogy úszik. Ott is van meg a bazd meg kurva jár. Persze, vannak. Ja. Kurva jó nyomják. Minden mondanak amúgy, amikor van ilyen harc. Nagyon jó. De most mi volt olyan sok múltkor? magyar van azt, hogy... Hát arról szól. Történelemben voltak. Vágod? Vágom, voltak. Nem tudom, gondolom az a korszak. Hát az egyik része a játéknak. Magyarok is vannak. Még voltunk valakik. Jó az. Meg tudtam volna, csak top 2-es csat lett volna. De mindegy, jó az így. Toljuk be. Mondjuk el. Nézzünk valamit. Bepingelem. Ping. Kellene még 100 gold. Addig nézzünk valamit mindjárt. Van új videó. Nincs kombója, nincs semmilyen.
Again, exits. That's what fate. Starting into Mezzi. The peak. Kerrigan up along the wall, not ready for that. Oh, but he flicks it. Kerrigan. Yeah. 35 years young. There was a golden opportunity. Gravity over at lock. Attempts to play his hand. Oh my god! Transfer is despicable! Considering that possibility, he goes back short and Ross gets caught and back again. Gravity! He's so ready. He's so ready for Mezzi to come through and he just devastates him because Zywoo is so low. And Apex gets cast away and Gravity kills him. Vettem ilyet szeretne. Nem rossz. Szövegek vannak itt. Ultimate. And I'm saying, considering how the first map went, what are you doing? What are you doing? Áll nekem. What are you doing? Oh, that's despicable. Elótizza kéjjel. No. It's the rain show. Fighting man in this. Igen? Gyere hát. Zywoo's gonna be I was gonna say a freebie, but he's just turned. In the lockers and now locked up. Akkor most nem tudják. Hát nem vágják, mitől lett ennyi HP-juk. Milyen jó. Now stare at the back of the site. Ooh, not clean. Magic's okay. That's more like it for Boris. 3 headshots on the clock. Hunter's gonna wrap up on the ramp. Geci, 1 HP-a mind a kettőnek. Oh, still a chance! Still a chance! Matches for help! 1v4 surrounded and successful! CT flat for him to peek off of Magus. Glory rocks up. Okay, Woxic's done with Inferno. It's over. In here, Liquid would be so tilted if they lose this. Hang on, door, guys, did you hear that? They're defusing! Küldöm, hát te dolgod. Hát is küldöm a könyveket. Opa. Big storm out middle. It's going to be a bash. Oh, and Gravity starts strong. Oh my god. Ripple is the real target. Up close, hits him. With a little feet poking out. Market grabs a third. And somehow a 3v5 won out by 3D Max off the back of their in-game leader. Don't worry about here, just don't lose to this. And they're trying to. Oh my god, they're really trying to. Wonderful. No. Oh my god. Yeah. I don't know, because the option. Oh! What? I don't know. Timing. Problem, but this is better. The Torres gets the double. Oh, ace! The Turkish Terminator terminates. They're coming for him again. And every time they tried, he held them back. Advantage. Santeres! Don't combo down! But if he doesn't clear back sight, now he's got the double potential. Yes, Rain! Yeah! Oh. Triple kill. Trying to get off ladders, always going to be desperate. Rain on for the ace now. What? To be clean. Oh, he got it! Ace for Rain. Rain on the double doors is close enough. Oh. What? Just a couple of raindrops coming through control side. Up close. The bomb planter denied. 25 on the clock. Roki just Óra basszom. and flick to the magic back. A single shot. Oh, Roki's gonna post it. Ferocious from the phase off. With the wall bang, it's good damage and a one tap from Brokey. 1v2 made possible. Acadia, gun goes empty. Oh, the spray close! He can do it! Leading from the front with the triple. Looking like Santeres with the quad. Sorry. Semmi tudtam vele. His captain's contact. It's only Katie who
does get those two. So they get himself into this. So 1v3 as it started for Cadian. Spots him, but that's given up the element of surprise. Astralis is captain. They're going to blanket this site in fire, give them an option. Going to go hunting for the kills. Exercise trying to force Megyek drabokra. he finds a third. Exercise going for the ace. Here in this B site, it's Exercise. Exercise is up. Itt az a hülye vagy. Hát az beföldök sem akkor. Persze. Shiro to be the hero. He's got the angle, but this is not the best weapon, and that grenade bounces back upon him, but it still works. Oh, it still works. Been criticized so far for his performances, looking to step up, and no problem for ultimate. Oh, it's getting rolling as he shuts down 3 kills. Gonna be hard to let this one go, but Doc will find a way. Firing again, another chance. Doc with 3, cannot stop him. Doc is so unbelievable in these situations. Dances around with him, but Doc is designed for this. He's looking for that final headshot, and Doc is designed for violence. Want to sell your skins and get cash? And $. He's going to look to try and put this pressure on. There's some flanks here, but Donk's taking heads off. Donk's doing it all. Chopper ready for the last man in. He lets Donk eat all 5 in the pistol. Coming. And Blitz has already opened up the side. He's so down. Has he done that? A white screen. For 3. There's Magic with the AWP. Double AWP retake though. Just hit every pushing in. Base the shot. Time sensitive and Magic. Look, and he knows where Mazinho is, but still they profit. No, it collapses for Eternal Fire. Nincs semmem. It's only 1-6 to 4. Massive. Gotta punch it in. Gotta punch it in. Massive's running out. Here's the Falcon. To balls. To fake at 5 seconds. Oh my God, knife pulled. Takes his chance. JL gets one for this series from JL. Backstab, but not found. Can he hold on? Choppers round. And low from the short smoke. They're coming in now. Magic's last line of defense. And he sends No, megettem. There's been finally arriving. Wonderful not looking backwards. Wonderful not looking. Donk's been delivered a free. In the back line, it's all about Donk. Nincs várdom. Shoulder to try to give Spirit that edge. It's got to be big. The vintage member in this Na'Vi jersey, the one still holding on. Done enough that this pistol round was in the bag, but Donk is still. Nem, kemény. Genyó. Nem kéne most? Oh. Sends Chopper to spawn. Ouch, that hurts. Donk does deliver. Nem tudtál, hogy akkor Is it around? Oh, it certainly should be now. Donk's D does 4. He has the kill, has the smoke. It's out for Juro. This gets awkward. Szép. This gets really awkward really quick. He's spamming around him. Oh. Circles. Donk's deagles mean nothing. The scout of Shiro now looking to disrupt his optics. Oh, and he does more than disrupt. More action on Robs in mid. Shiro looking to test him, challenge him. You can't get past Robin. Hang on a second. Robs' Galil's done work, and now Apex's P250 chips in. Overcommit to this. Good damage into Magic's, and still Shiro hits it. Apex, he's set for success. 15 seconds. Can he stay composed? Boost for vitality. That's intense. This could be effective, and he's hit the shot. Apex lives on at 9 HP. A break of the smoke. The double on the Galil. Go the spoils of the Spodek. Vitality. Ő megérdemli. Na.
Nagyon lolosok. Nyertek? Persze. Hol beleléptél? Sign up? Hát de hova már? Ahogy legyen egy killem, szopjatok le. Mind? Mind. Kismalac. Dolba csak nyerni lehet? Ja. Split push Caitlyn, basztatok meg? Mondjuk az komolyabb verzió. Igen. Melyik az? Húgyosok itt van. Azok vagyunk mi. To, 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 to. I'll be there for you. Erre mennek. Ez baj. Another step forward. Tankosak ezek. Igen. Jaj, jaj, jaj. Most bevasszam el lesz kivágva? Nem mondhattok még ilyet. Amúgy nem. Bavasz nem akarta. Nem tudom, főninek lehettek kell majd, ha akarja. Kibasszuk a szememet a helyéről, mindjárt akkor join. Sziki azt nem látta szerintem. Látta? Nem, már addig már elment aludni. Hát már streamben lehetette, ha látta. Na. Vissza van tekerve, úgyhogy még lehet.
Hát felrobbantad. Kicsit, ja. Kár, hogy Xbox appon ez nincs bent az a játék. Hát ez sose lesz. Sose lesz ez. Ezek a játékok sose lesznek. Sajnos, vagy nem sajnos. Ja. De hát valami ez megéri a pénzét. Az biztos. Jó. Meghalt genyó. Hogy pingelik ez? Hát ja, hát a legtöbb ilyen óriási játékot, ami nagyon jó játék, azokat nem is nagyon értékelik le, nem is fogják. De hát... Pedig ezeket kéne igazán. Úgyhogy még elvileg csinálják a DLC-t hozzá. Hát ja. De nem is fogják leértékelni. Ez egy ekkora játék, ennyi munka van benne, jó is, akinek kell, vegye meg, ezt mondják ők. Amúgy szerintem jogosan. Valamilyen szinten ezekre jogosan. Nununak nem lesz. Ugyanennyire veszel egy sokkal szarabb játékot. Meg rövidebb ideig játszott a játékot. Darab. Úgyhogy ja. Pam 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 pam. Jaj, geci. Genyó? Üvegköstelány. Mit csináltál? Átléptem a vonalat. Ja, crosszoltad a lányt? Yes. Ez kom, genyó. Megint bejelek addig, látod? Tudom, elindítom. Ha jövök. Úgyis még izézegetnek, farmolgatnak a srácok. Ez a speed push, meg ilyenek Caitlyn-nel.
Hát, ja, van ilyen képből amúgy. Van ez így. Copper for your thoughts? You did? Wow. That was sound of you. Why'd you do it? Glad to be counted among them. Really glad. Wish I could have been there to watch those ignots crumble, but I'm just happy they're off my tail. Then again, facing them down might put my tin can into overdrive. Hear that? Infernal engine for a heart. Lets me burn as hot as the hells. Seems to be running in overdrive since I left Avernus. Won't be seeing my mechanic anytime soon, so I'll just make the most of the extra heat. Just don't get too close till I've found a way to calm it down. High pain tolerance and a dynamic duo of truly shitty bosses. But it's a bit early in the game to be getting into tragic backstories. Let's save the Scar show for later, after we've worked up an appetite for tragedy. Meanwhile, I'll need to find someone to Jó, cheer my igen, a engine GTA 6 sooner az rather egy than later. igen, egy olyan játék. Believe me when I say this thing is hot. The first time I faced down those paladins, they let slip there was an infernal mechanic in the area. A tiefling. He might be able to stabilize things. If I can find him. Nem tudom. A weaponsmith, huh? Not sure if he's the guy, but I'd love to find out. A tune-up would do this rusty heart a world of good. Hey, soldier. That's the short of it. Bloody thing's been in overdrive since I left Avernus. The year, 10 air. Minden tudtam volna semmit csinálni. Place, sleepy little town Elvinni végül. called Baldurs Gate. Yeah. Our hero, Karlak, a knock-kneed delinquent from the outer city with everything to give and nothing to lose. I was a kid looking for a way to fill my days and make some cash when I fell into the wrong crowd. Worked for a guy I respected. Busted bullet in your head. Turns out the feeling wasn't mutual. Through the jigs and the reels, he made a deal with Zariel behind my back. You know Zariel, right? Archdevil of Avernus. She put this thing in my chest and set me to work. Well, to war. I learned quick how to stay alive. And the engine served me when it came to killing devils. 10 years of that. The stories I could tell. Guy named Gortash. Politician. Inventor. One of these wheeler-dealer types who seems to have a Tír ez csak nem kéne megvédni. Ja. I guess I was naive to think everything he got up to was above board. Nem tudom, hogy gondolják, hogy ezt megvédni. I saw a job. A good job. With people I liked. Doing work I was good at. Sometimes I'm jealous of that girl. Oh, to feel so invincible again. Oh! Ez mi együttés volt? Ez egy headshot volt. Funny you should ask. I was just thinking about what would have become of us without that Nautiloid. I mean, I know where I'd be. Trapped in Avernus still, with the blade of frontiers on my tail. But what about you? Két hét álltam most. I can picture you getting mixed up in some outrageous shit. Maybe once we've wrapped up the current shenanigans, we'll rest a bit and find some new heap of troubles to throw ourselves at. Copper for your thoughts. Gives me energy. Power. But you've seen it in action. Very hard to control. If I'm excited at all, angry, nervous, delighted, enticed, I burn hot. Hot enough to burn anyone who gets close. I try not to think about it. I still think about it constantly, but, you know, I try.
One of these Kicsit days I'll sort the unplayable. whole infernal affair out, get myself cooled off, start making up for lost time. But not today. Oké, én is Hey, akarok soldier. oda Vision-t. Hogy? Depends on the type. Ice devils hate an inferno, but that's an easy one. Orthons love projectiles. What they don't love is getting their bombs lobbed right back in their faces. Demons, on the other hand, every demon is absolutely singular. You can't ever think you've got them typed out. Sharp instincts, sharp weapons, and a knack for improvisation. That's the only way to survive them. Anyway, what were we talking about? Wasn't all that long ago. I never knew the whole of how and why, but I remember the devil slavering with delight. 21 pilot. After the Elterans more. Ez megy most a Gone out of my fülembe. way to make sure they were all right. Pilóta. The long and short of it was, I didn't want to risk my neck. I let them get on with the nightmare, same as I had to. Veritek agyon, vagy nem? But Avernus is no place for Velünk van a decent húgyos. folk. I'm glad they got out. So glad. Az eléggé akkari. Meg kell nézni majd ezt is. Na igen, jó. Le vagyok maradva, tím. Hova? TV2 megy, ez egy ilyen katonás téma. Ilyen reality műsor. Azt szoktam nézegetni. Katyona? Akkor most sebesz rám Az katona dolog. 600-at. Nem baj, azért lúzott a gyerek. Annyi jó. Hát, meg is írtam. Ajama. Megyek gyors vécét. Gyűrtök be! Vagy tudok én menni, vagy nem még? Vagy most mi van? Meg vagyunk. Jajjön. Nálam savingbe áll. Neked is áll a game savingbe? 100%-ban áll addig a game. Ja, akkor lehet arra várok, mi, hogy bejöjjé. Ezt lát? Lehet. Hopp, mentés Ja, volt. aha. Pont, ez komoly volt, ugye? Breathe in a chemical. Breathe in a chemical. Jabogabi. Jabogabi. És miért nem látok be ide? Morning is medical. Hey, Colin. Let the vibe, let the vibe. Ez annyira baj, hogy
after the stomach awareness, I'm a little wobbly for another couple of days, and Kutyutyú. Mi ez? Babac. Náza. Kis ketchupos rész. Another player wants to join, yes? Yes. Yes, that's me, bitch. Yeah. No. Hello. Ja. Nem hello. Ez mi? Mit küld? Hát ja, de mi van itt? Live from space? Ez mit csinál? Párbeszédet csinál magával a gyerek. Hogy kenni? Mennyi ideje van ott fönt? Megőrült. Megőrült. Mondjuk ez jó, hogy már ilyeneket tudunk amúgy. I guess. Ha nem rosszra fordítják, akkor jó. Mondjuk Rémcsillára lőnek a rakétát innen fent. Neki gondoltam volna. That was Spike. De ez jó, mert amúgy az űrbe is lehet majd streamelni, tehát nem kell földön lenni. Igen. Mi is magunkkal beszélgetni, párbeszédbe. Ben vagytok amúgy? Elvileg ben vagy. Nincs képetek nálam fel. Neked nincs képed. Na kösz. Miszikivel itt nézzük egymást. Hol? Hát nem ott, ahol ti vagytok. Hát de nem beszélgettek itt ilyenek dolgok emberkékkel? Kutyával is tud beszélgetni, Sziki például. Ja, engem ide dobott amúgy. Jó. Olyan vagyok a Gyere, Hugyos! Kutyussal lehet beszélni, Szikit érdemes, nem, főnit kell nézni.
quite the cozy setup you have here. I'll just make myself comfortable. Thank you so much. Jaj, ez le jó lesz. Nézed Szikit? Sziki, főnit. Nézem Szikit. Főni Szikit. My research turned up a rather brilliant technique that seems quite actionable. It's not too deep. Just behind the orbital socket. I could attempt an extraction. I've a needle in my tunic after all. Takarodj már innen, Geci. I assure you, I've dreamt of it 1,000 times over. Hogy be van pánikolva. Persze. Volo carefully holds one of your eyes open and begins to prod uncertainly with the needle. Anyádat, Geci, én ezt nem. The needle finds the gap between eyeball and socket. Volo frowns and begins to push. Ne. Shoots through your body as the needle snags on your optic nerve. I think I have it! The needle seesaws back and forth, plucking the nerve like a harp string. Oh, bother. There's some obstacle in the way. I shall need a more robust implement. Volo carefully withdraws the needle from your eye. Then, reaching into his bag, he produces an ice pick. Anyádat, Geci. Hát már nem lát a gyerek. Jó, az neki. Slowly brings the ice pick closer Slowly, to ugye? your eye. Now. Cold metal presses against the skin beneath your brow. And then... Tap, tap, stab. Azt megkötje fel. You feel that? Ha! I think we have the blighter on the run. Melyiket mondod? Nyom, de hogy nyomja, genyó? Volo tears the pick from your brain with a violent jerk. Your eye plops down into the mud. Úgy, leesett. Tret! He pauses, looks down at your eye, and recoils slightly as it sinks into the mud. Nem, a főnét újra kell érezteni. Igen, -1 ember. Jó, hogy főn? There appears to be an amount of cosmetic damage. Genyó. Cosmetic damage. Leglátépem a fejedet, az is az lesz. Please, try not to overexert yourself. You're in a rather fragile state at present. I can't help but feel partly responsible. Partly. Perhaps there is something more I can do. Take this. A far superior relic to that old jelly you were chained to. Try it on for size. And, it was very nice to have met you. I'm sure you'll sort out your little brain problem one way or another. Far away from here, if you've a heart. Terribly sorry, my friend. Ta! Ta? Na? Ezt hiszek, hogy jusson? Ta? Undorított a szemem, genyó. Hol vagyunk? Hol vagyok? Gyere vissza a campbe, te nem vagy a campbe. Ja, hát én nem ott voltam alapból. Hol a szemed? Kapott egyet. Rázumoltam. Pet. Ja, közkutya! Megnyomtad a beszélő állatos szizét? De hogy nyomtad, bark volt. Ja, értem. Ja, ez... Várjál.
Hol van az? Meg te amúgy a K-val tudod a spelllight-et bármikor váltogatni. Kinda. Sajnálom amúgy, hogy alapból nincsen unarmed-attack. Hope you're keeping well. Messi alapból. Hát van fegyveren felrakva és mellette tudnék kézzelni. I stayed with him until I knew he was gone. Most így. I'll never forget him. But I'm glad to have met you. Most rajta Jó, van. kicseréljünk le a kutyára. Jó, ez nekem így. Van egy ilyen nyakláncom, hogy Animal Friendship. Nézd? Ugat tetszik rá. Te ne dobált kavicsra a kutyát? Oda jön. Mi? Oda dobta egy labdát, azt visszahozta. Ah. Azt is hozzá. De ügyes! Na jó. Én ready. Mi van, szerda? Mit? Nap van, szerda van 12-én. Igen. Igen. Jó. Szép hányás. Szebb gondolat. Leave camp. Csubi. Keresünk egy boltot? Hát, ha tudunk venni a Hát most nem tudunk innen elmenni, csak úgy. Hát itt megöljük az izét. Hát majd ezután lesz bolt. Medveállat, embert. Jöjjön velünk, húgyos? Hát most ez a kérdés, hogy jöjjön velünk, szétverünk mindenkit, vagy okosan verünk szét embereket? Vagy csak úgy megyünk és szétverünk mindenkit? Mert ő azt mondta, hogy nem tudja kontrollálni magát, hogyha maci formában. Hát kell ő nekünk, szétverek-e mindenkit. Jó, akkor mondom neki, hogy menjen haza. Nem, hát azt már az van, hogy maradjon. Hát de akkor nem tudom mondani. Nem tudom, ez a kettő mondom. Traveling to Moonrise is no small task. Expect dangers like you've never seen before. De most az egyes nyomok, az nem jó? Nem tudom. Halló? Mi van? Nem tudom, valamit nyomjál. Hát mire? Amire akarsz. That's true, I won't lie. Halló, azt mondja. Te vagy a beszélgető. De bazdmeg ebben olyan szavak vannak, azt sem tudom miről beszélgetek vele. Ennyire jó nem tudok angolul. Hogy azok mindjárt nyomkod a gombokat. To get to the towers, you'll need to pass through a terrible place. A cursed place. This curse shrouds everything in shadow. You will not find life, light, or anything natural there. Any who linger are twisted by the curse. They become shadow. Nature speaks to me. Birds report what they've seen. And I've overheard goblins. You could go overland. Aradin and his lot were looking for a way down there. They were promised riches if they retrieved a relic called the Night Song. But I think there's more. From this, you'll need to pick up where Aradin left off. Aladin. Aradin, ahol ott volt. Aradin, motherfucker. From what I've heard. Anything is preferable to risking the shadow curse. Nem tudom. You will. Oakfather bless you. I'll be. You know what's needed. The deaths of Draw Ragslin, the Draumin Thara, and the priestess Gut. May Sylvanas Gut. Na, csak 3 ember kell kinyírni.
Na sumi. Van még láda. Pénz. Pénz. Ebben van egy spiked shield kell. Re? Szóval... Megnézitek a cellámot? Főnivel, ahol itt néz előttünk. Erre van. Hol vagyunk? Sleepem campet? Mutatom. Aha. Ez itt a börtöncella. Ide voltunk bezárva. Olyan szép helynek tűnik ott a luk. Ott a luk, ott be lehet menni. Egy Amúgy ott acid-vial. bemehetnénk. Nem kell az neked? Nem érem el. Most már akkor nem kell. Na jó van. Adtuk már kicsikét. Jaj, én vagyok el. I'm just saying, those eyes. Kapunk 15 XP-t, kimehetél az ajtó? Gyere, beszélj már izébe patkányait. Hol vagy te? Van egy patkány. Le vagyok maradva. Kijöttünk az ajtón. Hol az ajtó? Lépcsőn fölfele. Egyenes, nem tudom. Helyet cseréltünk? Ja nem. Hello. Hello. Itt van mind a három. Mit csinálsz? Amikor magamokat néha ez megáll a karakter. Jó gyorsan akarom. Nézzétek, itt egy lyuk a falon. Itt. Foul stench of slaughter turns suddenly sweet through the rat's nose. Blood smell, life smell. Not like the great hollow below, which smells only. Aha, nem mondott sokat. Nem, de legalább tudtad, hogy mit szaglászik jobbra-balra. Hopp, Fox is izé beszélget. Na, organek vannak. Akkor tehát, find the goblin priestess. Az itt volt. Na, ott van valahol, nem tudom, hogy ki az. Szevasz! Szevasztok, hello. Ő az? Ő az, hello. Ezt akart elfenekelni? Ő itt a gut. Oi mate, what's up man? Now here's somebody special. The Absolute has touched you, hasn't she? Priestess Gut needs to touch you too. Hold out your arm so I can mark your flesh. Jó. Let the faithful recognize one another quick sharp. That way nobody'll mess with you. And it's charged with magic. Ordinary slot. Magic. Only us that follow. Neki sincs meg a jobb szeme, látod? De nem kapott helyette másikat. This'll sting. Dick. Megmárkoltatod magad? Mint a szar! Lehet goblinok vezetője. Ide, ez fájni fog, te hülye. Hold still. Előbb a szemét kinyomták, szerinted ez fáj neki? Mondjuk jogász hallgató. De ezt nem az arcodra kéne tenni? Muddles your thoughts, your minds become entangled. A familiar sensation. She too carries a parasite. Hopp, neki is van parazitája. The temple, leaving you with a vision of the goblin priestess receiving instruction from a handsome young man, one of the chosen. Egyik kiválasztott. Dissolves away. You stand before the goblin priestess in the temple once again. Her faith floods into you, a tide of shuddering ecstasy. Her tadpole nestles within that mania, secure, hidden. I feel you in there, digging around. Hmm. Works both ways. And I saw some weird shadows swimming around in your head just now. Maybe I can help with that. Us true souls gotta look out for one another. For one another? You've come to the right place.
With the Absolute's will, I can fix anything. Na jó van, itt mindenki mindent meg tud gyógyítani, és ez nem azt érezni. Persze. Don't want this lot interfering with true soul business. Oj! We want the mark. Why do they think Drive it, let's drive it. Oj! Seems to be lucked out in keeping the Absolute's voice out. Kaga. Megyünk, szomára. De mi megbasszad a goblin? Lehet shoppolni, gyorsan, bavasz, shoppolják. Nem történik valami? Hol? Itt balra, a húgynál. Na jó van, GG, csuk be utánam. Oi, come here. I ain't wait. A napot. Ojjaj. Nincs valami jó fegyvered? Recognize the crest Most she miért te beszélsz bears, vele? the winged serpent of the Zenta. Ellopta az emberedet. Én izével beszélek. Ja, ez nem is izé. Ja. Persze, én se jót nézek. Ready to clear your head. Nem lévelek, én beszélgetek a barátommal. Whatever the Absolute tells me to. Don't worry, she loves you. I can tell. Vele menjek. Elmentem. Don't want a crowd of gawpers. Everybody else needs to leave. Na, sziki. Ki kell mennetek. Szavaztok! Menj már ki a rákba, sziki. Szállod? Hopp, elbújt. Jó. Ready to clear your head, Great yes. smart. All you need to do is open yourself to the Absolute. And I'll Van do egy the komoly rest. staff. Psionic feelers creep across your mind. Szépen főnit hegesztik. Fingers seeking Megesztenek. flaws in fabric. Egy szeműt. Pimp. It's all slippery in there. What are you hiding? An image of the Mind Flayer reaches out to her from your memories. Helps! We need to fish that thing out before it eats any important parts of your brain. Hey! Mondd már neki. No. It's messing with your brain. You're seeing things, probably hearing voices too, yeah? Yeah? Yeah. Don't you worry. I've got everything I need to fix you. Might get a bit messy though. Na, mehet. Gyerünk föl, te már túléltél It mindent. involves you putting your trust in the Absolute. Simple. Persze, főnő mindent kibír. You won't regret this. Being a true soul, you know the Absolute don't like to touch nothing unclean. So drink this. It'll purify ya. You recognize telltale flecks of werejackal blood. It's a potion of sleep. Itt meg a gecibe. Dehogy is. Ja, akkor nem iszok meg minden szart, ez gitjaki törvény. Ez gitjaki törvény. Sziki! Mi van? Igen, gitjakik nem isznak meg This minden could szart. have gone easy for you. Not now, though. I'll tear you to shreds. Jó van, jöhet Sziki, gyere. Hopp. Hopp, az miss volt. Nyissam az ajtót. Hát nézzem. Be tudok jönni. Elbújva. Swift as my feet can carry me. Bejöttem amúgy. Mondjuk komoly volt. Noi, noi, noi. %30? Nem sok. Búság. Mit? Nem jön el, akkor sebződik. Ilyen akkor is sebződik. Akkor jött, de ez se volt, 60% se volt jó. Hopp, már lehet baj az. Igen,
És neked be kell jönni és be kell csukni az ajtót. Igen? Igen. Lehet, hogy action pontba kerül, de amúgy észreveszik ezt a húgyot. Most ezt verjük? Üssük. Meg akart ölni, és hát el akart altatni a hülye. Ja, jó. Ő most meghal. Erre figyelj ma, szaromat. De mit vettél? Ugye? Van benne egy... híles nyaklánc. De ez neked jó, mert neked van abszolút branded. Vagy van? Hát kaptál kezedre egyet. Igen? Honnan tudom? Nálam nincs rajta. Hát én nem tudom. Hát rányomott, nem? Valamit. Ha valamit. Amúgy Constitution-nél nincs rajtam. Meg ott máshol sincs. Voló szeme van itt. Voló! Meg nem is adja ide a spellt amúgy, úgyhogy valószínűleg nem. De az külön de itt adja. van, aid. De a spells nincs köze. Az csak a plusz saving, death saving throws kapsz. De hát ez szar. Volt már a nyaklánc, az arra való, hogyha lenokkolódnak és Yes. talán nem döglök meg. Hát ha van nyakláncod, akkor az nem olyan jó ez. Volt. Ez jó nyaklánc, hogyha fél HP alatt vagyok, akkor Jó van. Bejöttem valahol. Shield-et elrakom az eladni. Meg ezt mondjuk ezt a kalapot Itt van Godzilla. Godzilla fasza. Itt van Godzilla. Jaj. Hopp. Nem tudok felmenni a létrán, mert ott állsz. Hát? Hát mi? Beszéljek vele? Ezzel nem beszélünk. Aha. Ezzel nem akarunk beszélni akkor. Az mi szólt? Ezzel beszélni akartatok? Még egy körig brómba van. Bár... Ez tök 8. Hát egy kör nem lesz neki szerintem. De az csak kevesebb movement. Brómba van. Ja nem. De. Can't move or take action. Akkor jó van. Hülye. Rákentettek egyet, genyó. Hol van még a többi Godzilla? Might be useful. Van egy perception itt nálam valami. Nem sikerült. Ne is csak itt a nyaklánc neked ebbe a ládába, foxos. Mighty Steps. Nem tudom, hogy jó-e? Misty Steps, az TP. Igen. Ezt elolvassuk. Úgy van. Itt volt valami izé, ezt megnéztétek? Jaj, te... Jézusom. De ide jöttetek, hova pingelek amúgy? Haló, valaki? Nem. Hova? Nem már. Hát mert ott van valami megdobós. Valahol. Itt. Hopp, neked sikerült. Pouch. What's in here? Gold, meg egy kis izé nyaklánc. Nagyon szép munka. Szóval itt leesett a földig kénya. De megyünk. Leesett ugye, csak úgy. Leugrasz ki, nézd mi van ott lent? HP mínusz. Én itt a chain-t, ezt ezért. 12 I AP. wonder who
or what Nem jó annyira those nekünk. chains are for. Cikinek nincs izéja? Federofója. Várj, nekem van ez, gyere ide. Ne ugorj le. Banyeg. Nem ugrottam, lesétáltam. Így csak 9 HP. Most ugorjatok le. Hát csak le kell ugrani. Pók tojások. Ej, ez jó hely. Azt a hogy nem haltam meg. Ez komoly lett volna, genyó. Ej, genyó, ez mi? But she hesitates, tapping her claws Apa, ki van ott a túloldalon? De miért én? Hát ezt Szikinek kéne ezt beszélni. Bliat. Ja, fú, igaz. De nem is én jöttem be első neki, de miért én beszélek ezekkel? Te haverjaid, mi a polkút. The spider relaxes slightly. You feel her hunger and fear beneath the surface. She looks to the closed door, drooling. Nem érti. Megbeszéltem velük valamit, bár nem tudom, hogy miért én amúgy mondjuk a legtávolabb mindentől. Beszéljek velük? Ki kell nyitni az ajtót szerintem, beszélsz velük amúgy szerintem. You are safe. We will not bait. De ezt itt, ezt az Iron Gate-et? Valami kaput, azt a mekkora ez amúgy genyó. Azt mondták, hogy you are safe. Igen, nem bántjuk egymást, azt mondta. Jó, hát kinyitom. Hopp. Hol ott vannak pára? De van egy lever amúgy, csak le kell volna. Jó, nem kell kinyitni ezt amúgy. Ott jöttünk be. Szóval bejöttünk, nem tudunk visszamenni. Levetődtünk 10 méter. Megetszik. Te mi van be, ezért várják visszatlen. Itt nincs semmi? Meg kell hozni azt az ezért. Meghúzzam. Ja, meghúztam kétszer. A medium toughness, azt elég ki tudnánk ütni amúgy. Bludgeoning medve formában. Izéval kell, bludgeoninggel kell ütni. Bármi is van. Hát, ami tompa. Most már izé van, attack van. Minden, ami tompa. Van egy toll collector. Főnének van tompa fegyvere, üsse bottal. Hát, igen, ezt akartam mondani. Akkor minden. Hogyha tovább izé basszuk, akkor itt attack lesz. Hát így is úgyis nem, az a lényeg. Pókot kiengedjük rájuk. De nem tudjuk kiengedni, most már itt ragadtunk. Hát így is meg tudjuk ütni, nem? Az ajtót. Most nem tudod meghúzni a kaput? Hogy körökre osztott téma van? Húztam. Akkor nektek lőttek? Na jó, van, szavaztok hülyék. De pókok nem jönnek amúgy, vagy? Ez halt? Szavaz hülye. Most csak... De... Lehet a pókokkal beszélni, vagy nem? Nem tudom. Olyágni. És ők jönnek egy ideig. Hát vannak páran. Hopp. Dexterity-t levették be hozni. Ők dobálóznak.
Komoly buffok amúgy, genyó. Persze. Attack damage bonus. Armor class strength check. Jó van. Köszönöm, hogy nap movement. Jaj. Kérni is egy movement? Ugor egyet. Ez komoly szöcske volt, genyó. Úgy így. Hol? És miért jöjjön amúgy? Csalik. Látom. Az GG. Ez jön. Összes többi. Melyik hülye jön? Jó, távolba. Mindegyiken. Ez Warlock? Latina movement. Áll neki. Nem látom. Azt nem tudod kiütni? Én nem nagyon sebzek. Hát nyillal. És jó, legalább nem jön. Nem damage-el. Ó, backstab. Hát mondjuk izérek lesz a Crypon, meg a tököm tudja. Sírnak végig. Mit sírogatnak? Ez komoly damage. 19-et dobtak. Bavazra. Pedig még rád is nyomtam. Ez komoly lesz. Dobáljál már azért, hülye. Lejössz ki. Egy Goblin boss. Az a neve? Igen, egy Goblin boss. Táncolón világosság. Megöljük vagy kiütjük? Nem tudom, mi kell izének. Meg kell venni mindenkit. Neki? Medvének. Hát a medvének a boss volt a lényeg, az már rég meghalt. Ez a hátul jön. Ez a priestess. De ez is egy az. Nem, ez csak a neve az. A izéje, nem is a neve, nem a neve, hanem a titulusa. Szúrga nem kell neki. És érted, nem tudom inni, de meg tudom inni. Hülye. Hú, genya. Az baj. Eddig veri. Ja, hívja a haverokat? Valami? Rovasz fel kell szedni majd valahogy. Tényleg. Thank you. Jó, mögöttünk is meg 4-en. Komoly HP potit ittam, 4-et. Ezeket fentiek, Azt akartam mondani, hogy ragdod, de már azok át kell jöjjenek rajta, és valószínűleg halnak is. Hát ha nem lőnek szarrá most. Kis butus. Hogy basszak agyon. Menjek ide jobbra ezek elé? Tehát
Elvileg ha azok jönnek, azok át kell sétálják azon a szaron és meghalnak benne. Nem. Erre gondoltam. Dobra. Ott fent. Dobos. Dobos genyák fele. Hát az. Dobos fasz. Azon van egy concentration amúgy. Úgyhogy Bavasz. jó lehet, bavasz még. Gyengítik. Akkor megyek erre rambóznak. Mennyi Rambó? Bám! Összeesett. Hát jó. Aha. Ja. Kis scroll. Most jó sok hülye fog jönni. Ja. Bocs. Handy little trick. Abban, hogy ezek eljöhetnek jobbra ide is. Köszönöm. Nagy gitározást te csináltam itt most. Ez itt jobb mondani, ezt még van, de van neki. Tudsz lejönni amúgy az ide? Valahol alád. Nem látok rá ezekre én meg. Ez de jó camera angle. Hát valahova lejövök majd mindjárt. Többítök egyet. Nem tudok semmit csinálni. Hát jó. Jaj. Így akartam. Szóval láttam, hogy ettől futni is Akkor te most sokat nem mész. Nem jövök le most. Neki. 18. Reaction. Jó. Majd van balon. Hopp. Hülye. Ez miért nem sebzett a másik? Sebződött, csak nem halt bele. Ja. Nem írta. To hold on. Bele is lökhethetod. XT. Van még akciód. Bár nem tudom, tudsz onnan lőni, ezt nem tudom meglőni onnan? Dehogy nem, szétlövöm. Fölni, meg tudom lőni. Fölnit meglőjem? Nem. Csak a lábadat tudom neked is. Nem jó az, ha meglőlem. Még itt van egy meg van egy húgyos. hülye, ezt nem is lehet. Onnan engem? Hülye vagy? Hopp is vesz monkey. Nem nagyon jön össze. Monkey. Én nagyobb monkey vagyok. Ez egy Wukong. Nézzük ezt. Aha, ő kisebb monkey volt. Hogy megfejelte. De kinyílt egy új térkaput, akkor átfejelt rajta. Még van egy hűs. Ezt nem ölöd meg azt a izét? Abdag-balag-dag-balaghat? Hogy érdekes figura ott. Ez aki téros tudod. Persze, azért mondom. Nem is látszol, de... Never a dull moment. A
feljebb mászok is. Jó. Hopp. Így viszont nem vagyunk kombatban. You are unable to speak. Ez lap volt? Jól látom? Aha, jól látod amúgy. Ez komoly. Azt a kurva. Hopp, aha. Megölte. Onnan megfejelted. Én meg. Van benne bicska. Bovazna. Komoly fegyverek. Látom, hogy zárk a kulcsot majd, ha úgy van. Csak gondoltam azért, mert téged megostorozott, hogy Persze. Fox, nem veszed le innen ezt a pörgő lófasz? Pörgő lófasz. Beszélsz a pókokkal, hogy minden rendben most már kijöhetnek? Hát, ha még jönnek tovább segíteni, vagy valami. Tudnak. Hogy totyogszom, hogy nagyon jó. Ez mi? Támadnak a pókok? Nem. Hát ki? Ja, a boss. Ó. Aha. Kellemetlen. Meg is dobott. Én már itt átlátnak a lukon, genyó. Itt van egy óriás luk. Na jó, akkor jövök vissza. Meg kibál. Most már beszélj már velük. Fent, itt bovasz csak. Hát ez szörnyű ez a hely, visszatöltsem amúgy. Visszatöltheted? Nem, most mentettem. Fű, genyó. Ugye ezért lehet még előtt lefejelted az előtted. Ja, aha. Fejed már ki akkor még egyszer? Várj. Jaj. Hopp, most fejelheted. Mert velem beszél a hülye. De most mi? Kajak? Kössétek meg. Most nem hatna. Én nekem nincs akció. Én is belelőttem. Jönnek? Hát, vársz meg, nem hoz... Arrébb tudsz menni egy nagyon picit. Jaj, nem neki. Arrébb mentél pont annyit, hogy na jó van. Nem halt meg. Na jó, menjen vissza. Nem adta be. Mentés, visszanyomod? Meghaltál pengékbe? Ja, de itt vannak a pókok amúgy. Valamelyek kijöttek. Most meg kijöttek maguktól? Aha. The fuck? Na, akkor mehet újra. Most nincsenek, de jönnek ki a pókok. Szép fejelés. Tényleg kijöttek a pókok. Beszéld már meg velük? Valahova mennek. Mennek a bosszért. Merre mennek? Most akkor mehetünk. Arra mennek? Akkor elmentem itt. Ó, mész hülye pók. Itt egy pók. Ott egy pók. Tudsz velük beszélni? Loot. Nem igen lootoltuk ki a izékat, embereket. Ja. Hú, a Godzilla már ott lopakodik. És ez mi? Itt jobbra? Te leestél? Mi volt ez? Hát de bazdmeg lemászott ez a hülye. Olyat, hogy lépcsőt választottam és lesétált. Nyomok egy izét. Amúgy. Jó lesz. És ez megakadt itt, vagy ez mi van? Pók? Hát beszéljen már a Sziki. Hogy át kell változni. Freedom! Menekülje! Amazzá. Hülyével. Smaller giant pókica. Honnan? Ez is itt van. Úgy lehet, hogy velünk harcolnak, nem, hogyha itt elkezdjük a bolit. Na jó, indítsam a bolit. Várj, megnézek valamit. Elessenek. Kiütöd a falat? Nem. Kiütöd a falat? Akarom. Megnézem ezt. Nagyon megy. Hopp, nem megy. Nem vagyunk
vagyunk velünk, nem Most nagyon ennek vannak mi velünk. értelme volt? Töltsd vissza. Jó, szar. Benyomtam a charge-ot, azt Hát, semmi nem. gondolom nem volt range-ben, mire odaértél, meg már izé volt. Initiate. De bazdmeg falon át akarsz charge-olni, vagy mi? Aha. Mehet. Rakok eléd egy portált, meg oda egyet. Mehet. Bám. Doctor Strange. Persze. Jó, itt jobbra még el tudunk jönni, amúgy tím, csak itt mellett bármit is kezdünk. Hát, lehet menni oda is, ide is, mindenhol. Van. Hopp. Valakit észrevettetek. Becsuktam az ajtót és... Hogy az út? Nem, az ajtó csukás csak nem. Hát nem hiszem. Bavaszhatték észre. Jó van ez, Szerintem lőjed őket. látja. Na. Ez meghalt. Sztúj. Nem csuktam volna be az ajtót. Nyitva van az. Melyik? Nyitottam egy másikat. Nem látok innen senki végig. Giant Sparter... Az mi? Oké, jó. Amúgy az jó, hogyha nincs staffod neked főn. Nincs értelme, hogy van. Olyan egy damage azoklom, mint a fegyverem. Jó, de a staff, amit ad bónuszt, azt megkapod, nem? Ha van olyan. Damage-ben meg, igen. A damage-ben ugyanott vagyok, hogy ezt használom. Az öklömet. Hát mert igen, de kezdjétől mindegy, hogy van staffja vagy nincs, mert a staffal is unarmed attackot csinál. Nem, a staff az nem unarmed. Hát de amivel ha ütsz, az az. Spell. Nem? Nem. És sima attacknak számít. A másodlagos, amit utána tudok nyomni, az unarmed. Na hát az nekem annyira nem jó. Leadership. Valakit ütnek már megint. Téged. Nem engem. Szikrit dobják. Szikrit dobálják? Dupla dobás. Nagyjából. Hát azt nem látom. Nem is én vagyok azért. Aha. Visszadobja neki? Hoppá, mi van hülye? Hoppa, szílel. Kiderült. Hol van itt dob? Itt van egy dob. Hát azt megütik. I guess. Hát nem, szétvárjuk nincs a közelbe, aki jöjjön. Pókok miért nem jönnek? Gyertek már végig. Nem tudom miért nem jönnek amúgy a paukicák, lehet, hogy ki kéne csalni őket. Hova lettek a paukok? Itt vannak. Paukok. De miért dobálsz? Miss. Wow. Égni égek mi? Persze. Hát ez le lett mágiázva. Ez miss, unluko, maluko. Unlucky. Oh. Aha. Téged megvarázsoltak. Hát igen, rajtam van az a szar dexterity-s genyó. Meg kéne lőni, vagy nem tudom. Milyen jól néz ki az ajtó amúgy? Ég. Heavy oak doors. Az jó. Koncentrációs. Hát igen, úgyhogy elbújtam. De ezek is jönnek. Igen. Nem jönnek.
Pirosan. Hát. Ellökött a hülye. Úszik el. A hold personös emberre mindig kriteltek. Bármit lőttek, üttek rá. Azt hiszem. Hozhatom már, adassatok. Always crits. Ja. Igen. Van aura körülötte, úgyhogy ha bemész, kapod a damot. Ó. Ez mit csinál amúgy? Nem tudom, majd egyszer kiderül. Nem, ez csak fényt ad. Jó, engem akar, hagyjál már, genyó. Hoppá, jöttek a Tűzszentett egyet, ekkorát csúlt, genyó. Hova megy? Hova mész? Az nem jó irány. De gondolom ilyen ranged pók ez? Lehet. Idiot pók. Miért ráver? Bam. A helyzet, ez engem itt lehet baszni. Ezt megadod, fogsz aki itt az ajtóba? Talán. Hát faszom. Így misszált, az a másik, az jó. Mit csinál? Tessék. Hopp. Ő megy. Hopp, szikit megrakja. Az mi? Jó, jó. Ne. De miért? A tűz, égetés. Hát ez jó, Ja. szar így. Játszod egy no-tap persze. Persze. Faszom. Hát ez jó húgyos. Jön itt meg nagyon messze van mi? Persze. Hát akkor... Kösz. Ő most mérges. Pókot is genyó. Azt a... Volt egy pókunk, gyerekek. És ő larger volt. Szikre is rábasz egyet. Jaj. Próbálja meg képen. Na hülye. Hopp, X. Kurva vagy. Bam! Lelökön, de miért? Nem tudom, mert tudom előkni. 9-korig van range-be. Akkor Sziki halt, kövi körbe. Mondjuk nem halt, mert is. Jaj! El is felejtettem végre. Hopp, na gyere, Pauk. Jaj, de dash-sel. Ezért ugrottál, hogy talán meg dash-elj, GG. Odaig nem tudok elugrani. Hopp. Így, talán. Úgy van. Azt kapta. Ad
már ide a szarodat. Nem jó, hát ez megöl. Hát ha nem. Bónusz akciód nem volt már? Úgy 2-t szúrtam. Ja. De azt se tudom, hogy miért amúgy. Hát. Ja. Mert main attackot nyomtam, és eddig az volt, hogy bónusz akcióval külön tudom nyomkodni az ütést. Hát ha main attackkal kezdesz, akkor mind a kettő előtt és ennyi volt. Ja. Ez jó kör volt. Ez mi? Bejöttek ezek is. Bejött a szem. Igen. Ez meg. Azt szó. Igaz, a szem az nem csinál semmit. Dash-sel engem? És rage-be van, meg fog baszni. Az is jöjjön be amúgy rozak. Hopp, Kodi. Madve. Na nekem segítség haver itt? Hopp, az. Vak lett a szem. Meneküljél, genyó. Jó, mert izém van. Ebből te is kapod. Nagy nyilas lettél közben? Nem. Mind Nem kiderül. tudok más csinálni. Hopp, ott valaki meghalt. Túltam a szemen. Szép szemelés. Ja, azok, nézd, ott haverok vannak. Ugye mindenhonnan jönnek amúgy. Nem rossz. Mindig kevés dom. Másik is essákhoz, nem? Oly bliát. Köszönöm, én sperálottam. Igen, igen. Amúgy azt tudjátok, hogy ez a fight, én még nem sebeztem senkit. Jó, egyszer. Földhajítás. Aha. De téged sebeznek. Azt tekerve. Genyó. Akkor újra. Valakit lehet még ütni, ami nem ez a két hülye? Hát nagyon messze vannak már. Nálunk az a Két hülye kettő. van meg a boss. Ja, hogy úgy azon kívül, ja. Hát ezek vannak. Itt is nálatok van két hülye, nálunk is van két hülye. Te nagy ordító vagy? Ja, talán amúgy. Hát ha lett volna benne közeledbe gondolom. De range-ba volt ott fent az összes. Ja? Ez lehet, hogy buffol. Lássam.
Nem, ezt tanultam. Ezeket megöljük, vagy... Hát meg kéne. Dead. No, lejött rólam legalább ez a húgy. De csak... Bent a van. Persze, pókot dobáljon téged. Persze, faszomat dobálgatja kavicssal. Még jön is dobálni. Azért téged még dobál. Ezt a kavics dobálást amúgy. Ja, hogy te ilyeneket izé. Hova megy az? Hova mész, hülye? Igen, jó. Jó van, azt még menjél is. Hogy a rám sztarik onnan fentről. Persze, mindjárt. Listen! Nem lehet. Te mit zenézgettél? Próbálok zenélni. Harcolni jöttünk, bazd meg. Ma nélkül már halottak lennétek végig. Az meg is majdnem katonával. Ezt a troll gyereket, ezt valaki bassza szíven? Mindenki túl messze van amúgy. Igen. A helyzetén közel mondjuk én halok. Meg... Ja. Az jó. El is tűnt. Azaz, bolond, menjél át a tűzön? Égjél, genyó, bám! Aj, kurva, erre tetszik. Na üzd meg, üzd ki. Ez az. 8. Még egyet. Gondolod, még egyet. Jó. Repülő mély, hílelődött? Ah. Azt figyeld. Oh, pisa. Pisa! Target too far, jó van. Jó volt. Mindig koncentráció húzik rám az a hülye. Blinded. Na, gyere kődobáló. Obdes. Ez nem fog dobálni. Vakit. Disadvantage attackról, az jó van, jó? Az a hülye itt mögöttünk. Pók megöli. Out of sight. Ja, mert itt van ilyen felhő és én nem látom azt. Igen. Ja, az kom. Mi? Kajak? Ah. De neki is most. Fasza. A fönt azt most kinevettem. És ott ma nem blinded, egy arrébb lépett. Nem rossz. Ezt mit csinál? Oh. Ez jó volt. Rákelhettél volna arra is, te hülye. Na jó ez, mert pont ennyi HP-ja van. Meghaltam? Hát egy picit. Igen. Félig csak. Kicsit, ja, kicsit. Fél perc előtte voltam le. Végül. És action. Action. Reaction? Be. Még mindig genyó. Jó van, genyó. És nem tudok semmit innen csinálni.
viszont... Ide eljövök. Nem lehet egy gránátot oda feldobni? Kicsit messze van. Én, akkor bazd meg. Ki fogja ütni még egyszer. De jó volt. Ez meg misszeli mindig mindenki. Pókok majd meg szopják már nem magukat. Hopp, level up. Level up. Mindenkinek. Mindannyiunknak? Mindenkinek. Mindenkinek. Hát most beadta. Hát 50% ugye. Kenyó amúgy. Most te be van szarva, mit jelent? Disadvantage and attack ability checks, az jó. Nekem már nincs több pontom, annyi mindent elnyomtam amúgy. Nem ütjük ki. Hát ha odaadja izét, a kulcsát a City kastélynak. Hát ha meghal is ott volna a kulcs akkor. De nem, már a safe-ben van. Jó. Oda csak az ő arc ezt te nem leestél amúgy. Menni. Szikvisz kastély. Jó, most már elég volt. Úgy van. Én is állottam még. Sziki. Sziki. Ja, már lehet játszani? Hát ez komoly boss volt, Ganyó. Jó, ennél van nála kulcs, látod? Kulcs van benne. Meg egy komoly bludgeoning weapon. Elraktam, szavaztam. Meg egy speak with the dead, azt tudunk amúgy is. Beszélsz a pókkal, Sziki, hogy de jó, hogy jöttél, köszik. Én ezzel beszélek, hát? As the corpse rises, your parasite squirms in recognition. There's no doubt this creature is responsible for your parasite, and it's waiting for your questions. Hey. You watch through the creature's eyes as it curses the starborn slaves. They want the ones from the ship. Darkness and sun barely contained. Fractured images fill your mind. Curved drow blades, crude goblin torches, gnoll teeth dripping blood. You see other mind flayers arranged in a serene circle. Absolute unity. Absolute power. Nem volt tényleg a dumájának soha. Empty pods flicker across your vision. Abszolút power után nem láttam semmit. You see the tadpole in the mind flayer's hand. Not a parasite. Perfection. Rebirth is sloughing flesh. A new skull housing cold, sharp intellect. You see Draw Ragslin writhe. A tadpole clings to the mind flayer's fingers. The Goblin King bows, obedient. The mind flayer's corpse twitches. What's rest? Senkinek már? Ja, a szintet kéne lépjek. Én már benyomtam. Mi ez az útszoba, Genyó? Gyertek csak ide? Igen, utcaggass csak. Kolbász! Nézzük csak. Van egy nyaklánc, egy cipő, meg egy kesztyű. 500 gold.
Hányik vagyok? 5-ös szint. Salon Dream. Cantrip. Hílel. Ezek amúgy nekem jók. Mi a steel? Ez már az enyém, nem steel. Olyan helyen vagyunk. Jó, de ez már az enyém. Van itt hílős nyaklánc amúgy, de... Kicsit húgyos hílős nyaklánc. Nézzétek meg, van, az én inventoriban van pár fegyver, meg minden ilyen húgy. Jöttek el valakinek. Húgyos? Fegyverek is vannak. Munka van 1400 goldom, hát. No. Mi van, te hülye? Kilenc óra game az erős? Hát ebben a játékban most csak 2 óra van még, a másik játszottam hetet. Wish I had a bag of holding. Nem tudok beszélni, mert mi öltük. The corpse regards you lifelessly. Ja? Átváltozok. Tuszkó. Mit találtalak amúgy? Milyen kincses ládát? Neki lútoltam mindent. Ja, ott a sok láda? Látom. Pókkal beszéltél? Haverunkkal? Túl érte harcol. Elrakom ezt a cipőt, amúgy szikér tőled. Melyiket? El tudod venni, vagy? Speedy Light Feed. Nem tudja. El tudom. Ó, van akkor Jó, onnan tudod elvenni. gyerek. Még kajak el tudod venni. Geci. Elvettem én is tőled, akkor viszlát. Hello, hello, hello! Kizsebállak titeket. Amúgy... Mi? Ja, nekem ez izé. Jó, tudtam. Nekem ez Monknak a passzívja, hogy vissza tudom dobálni a nyilakat. Én nem tudom, Fecó. Alattunk van egy Ugyan küldje, van a amúgy, ez druid. mi? Fönn vagy hon vagy? Ki? Valaki. De nem akarsz szintet lépni, bavaz? Olyanból? Nem. Hogy? No, már nem tudom, hogy mit kell. Mert most... Amíg felettünk Na van. most ha szintet lépek, akkor az annyit csinál, hogy kapok egy passzívot, ami fele annyi damage-et kapok. De igen. van ott jobb fönt egy gomb, hogy izé add class. Csak gondolom úgy tudok rugó ranger lenni, hogy ott add class-olok egyet. Igen. Ahogy néztem, ha add class-olnék, akkor nem lennék level 5-ös, cserébe lennék egy level 4-es rugó, meg level 1-es ranger. Yes. De és level 5-ös leszel, csak máshogy. Oké, csak ilyen, nem tudom, hogy mikor ideális átmennem rangerre is. Hát ahhoz ismerni kell, hogy melyik szinten mit kapsz mitől. Hát... Igen. És ezt az oldalt, amit küldtél, az meg most be van bugolva, úgyhogy ne frissíts rá. Mert nem fogja betölteni. De csak bemész az oldalnak a fő oldalára, és végignyomkodod megint a buildedet. Ha elmentetted izével, akkor nekem se hoztak ki, de ha végignyomkodtam minden lépést, hogy druid, stb. Megkerestem a vélemet, behozza. Tudom miért? Húgyos. Jó, ütögetünk egy kicsit itt valakit. Mi itt oldalt, itt valami. Értem én. Itt a létrával. Ja, meg ott van a izé. Ott is van húgyos. Azok nincsenek benne. Ott a szasza. Szasza. Jó, hogy szasza. Csak megvárjuk itt a... Hogy jön, nagyon jó, lehet hallani. Jó, Lukárd. Az ellenség. Megnézzem, hogy rugóként mit kapsz.
Nem jó így se. Melyik buildet nézed? Mit nézel? Hát, ha nekem megnyílik XT. Level 1-en kapsz egy sneak attackot rugóként. Rugó vagyok. Nekem megnyílik ezzel a Water Fox-szal. XD. Hányas kell neked? 4-es, 5-ös, hányas volt ez? 5-ös. Hát, mikor még Ranger vagy, 5-ös Ranger vagy. Hát én amúgy rugó vagyok. By default. Ja, akkor... Hát... Rugóból 4 van benne csak. Akkor most, ja, Rangerre. Ja. Hát csak ő alapból azért Rangerrel kezd, mert más passzívokat kap. Amúgy. Tehát így, ha most rugóval kezdtél, te rugóként más passzívot kaptál, mint a Rangerre kezdtél. Vágocsoltál? Vágom. 100 pénzzel át tudod variálni. Jó, akkor baszok rá, szerinted lepek csak úgy, ezt jól. 100 pénz. Jó. Sziasztok. 100 peso. Jó vagytok, mit csináltok itt? Csak szólok. Hát én most átadom a kört. Hadd jöjjenek. Mindjárt jövök addig. Mit? Itt találtunk egy hülye. Ha meghalt. Meg. Meg. Igazából, hogyha itt újra akarod izélni, annyi, hogy 100 pénz a szavaszt újra tudod rakni, hogyha Rangerként akarsz level 5 lenni inkább, mint rugóként. Hát megnézem. Ezt a kurva. Majdnem elborultam macskába visszafele. Ez hogy? Hát léptem, és ugye nyilván imádnak a lábunk között futkározni, ezt berúgtam, azt borultam majdnem. Na, mi van itt? Jönnek már közelebb? Melyiket kell ütni? Jó. Akkor az jó kör volt. Bölény kihez tartozik? Sziki. Sziki, itt van. És bölény. Jeleni! Ezt megütötted, genyó. Ez... másikat kellett volna. Nem láttam, hogy van másik. Hopp. Ez nagyon jó, hogy felmászik. Hopp, kavaszalt. Yes. Yeah. Ez sok szerintem. Hát akkor is sok. Pisok. Mi jó lagvé, gyere ide főhülye. Jobban mászom. Ez komoly. Bocs, gyerek volt. Gertek ide Targoncát 14 millióért? Mit kérünk? Targoncát 14 millióért. Azt nem. Miért nem? Most nem. Van Arrow, Thunder. Másikból meg 10-es van. Arrow of Thunder, ugyan. Ezekkel lehet beszélni. Nem
Nem lehet beszélni. Ők nem beszélnek velünk. Úgy erideszi ki, hogy kombatba kerülsz. Kenyák, mit csináltok? Hol vagytok? Hol vannak ők? Fogsz zenél mindenkinek. Körbezenéli a kriptát. Igen, amúgy. Dik kezeket, és béleteket. Hol vannak? Itt. Ez miért akar még megölni, bazzak? Hát most szabadítottuk ki. Várjál. Ez mi? Megáldottad a gyereket? Én megáldottam őket. Na most... hülye. Nem sikerült. Ez mit forog? Nem tudod, nem fér el. Na. Rajta van 9 közi? Jó lesz. Ja, jövök telefonot. Ez dam. Igen. Ez jobb hozzak, amit ráraktam, valószínűleg. Advantage-ünk van. Igen. Mit raktál rá? De nem mire. Advantage van rá mindig. 10 karig. Az jó, ha ilyeneket tudsz. Elolvastam. Már hogy fogsz spelleket. Elolvastam. Jaj. Ne lökjük le. El a loot. Azt figyelj, BAM! Lelök le! Kapta. BAM! Na hát ez hamar meghaltak. Complete save the goblin, ugye? Sasa, azt meghalt. De nem vannak cuccok, csak nem látok most inspirálástól semmit. When you cast a spell that requires concentration, az nekem van olyan sok. Akkor azt hittem... Cipőt. One spider... Light armor. Azt kihasználom. Ez bavaz akkor. Vagy neked médium van bavaz? Nem, light, nem? Light vagyok. Akkor ez mondjuk neked jó. Akkor van ilyen. Constitution, saving throw checks. Ez mondjuk elég komoly passzív. Ez mi jó? Odaadtam a társakkádba a bavaz. Tere? Köszönöm. Ez miért lett pucér? Pedig is jó volt. Lepakoltuk. Ja, de jobban tetszik így. Ez kezd jót. Várjál, ez izé? Ez medium armor a cipő? Genyó. Genyó? Van valamelyikőtök főni a medium, de nem használ concentration-es ricákat. Én is medium vagyok. Hát akkor az eladós. De te se használsz koncentrációs spelleket, nem? Hogy nem, csüthatod. Akkor minden. Mindjárt te se fogsz, ha még magyarázol. Az igen. De jön a kosaszt. Már egy warm-up. Get the horn. Get the horn. Ezt figyeld. Ezt el. Most... Mi van? Volt egy térkép, amit szétbombontotál. El akartam rakni, hát ha kell az tűzének a campnek. Ez főrobbant előttem a térképet. Ezt hogy nézem? És hol vagyunk? Itt mentettem el.
Deadfox. Várj, akkor mindjárt kezdem itt a De ütögetést. nem mentettem el. Nem göckályok. Hopp. Hello. Már rányomok, ne ugorj még sehova. Ezzel kezdek. Csak az egy jó neki. Nem. Nyomjátok. Azt mekkora vértós lett a lábadból, genyó. És az a... Dom. Na most sikerült neki, végén. Előbb nem sikerült neki. Megütöm valószínűleg úgy, hogy tök 8. Ja. Elejött róla az advantage. Ugorjak bele. De itt fogod fejelni a térképet. Már látom. Most már kicsit. De nem tud most. Igen. Hol az a térkép? Ajfejem szét. Elmentem. Na, akkor bejövöm. Ne. Steel. És most az a jó, hogy másik itemek lettek rajta, úgy látom. Oké. Ezek szarok voltak amúgy is, nem? Nekem mondjuk nem, de... Mi volt rajta neked, ami kellett? A cipő. Ebben van cipő itt. Nézd fel. Milyen cipő? Hát az egy cipő volt rajta. Nem. De akkor nekem az a cipő volt, hogy nem? Ez a cipő, amit ciki megtalál, ez volt. Most leültem, sziasztok! Hogy ülök, genya? Mentek megint meg. Úri a kecske. Nézd, milyen lootot találtam, gyerekek, ezt figyeljétek ki. Mentettél, nem? Persze. Aha, ezt figyeld, genyó. Pókos loot. És nagyon jó a zenész is vele. Van benne Play the Spider, hol van az? Ezt tudom játszani. The Spider's Lie, ezt figyeld, Lira. Tudom, srácok, lehet jönnek goblinok. Elmented megint? Ne, még ne. Hát mentettem 4 szekekbe. Azóta csináltam dolgokat. Köszi. Jász! Ezzel a pókokkal jobban leszek vajon, hogyha van ilyen pókos énekes táncolásom? Komolyan mondj. Hogy zongora? Mert legendás item. Komoly. Itt nem csinál semmi más, nem tudom ez mit jelenthet. Hát de zenél. Hát az biztos. Izét se nagyon... Érted? Az előző dudát sem nagyon csinált, mi faszom. Ja, ezek nem csinálnak pluszba semmit, I guess. Nem tudja mit. De mit csinálsz? Lopni akar, segítség. Return to házszín. Menekülj! Vissza kell menni házszínhoz. Vissza kell menni házszínhoz. Mit loptál? Semmit. Lopik. Ráhűltem. Ez komoly ülés. Ráférek még én is? Komoly comb. Most Halszinnál kell beszélni, vagy mi van? Igen. Halszival? Halszival. Nem tudtam volna beszélni ezekkel a halottakkal? Mondjuk mi öltük meg őket? Tudsz. De minek? Mit mond? Tudsz, amivel nem zölden világít mind a kettő. Ja, nem is. Valószínűleg azért van, hogyha mi öltük meg most. Katya. Mit beszélsz velük, érted? Nem tudom, mindjárt mondom meg. The corpse regards you lifelessly. Akar valamit mondani, csak... Ezeket tudjuk végig amúgy. Azt nem értem amúgy, hogy ez miért támadott minket, miközben kiszabadítottuk. Hopp, van ilyen, nézd! Valami waterfall bridge, van ott loot, azt mondja.
Everything. All of us. Azok nem érdekelnek. Waterfall Bridge. Hát ez nem mondja. Dick. Geci, én kitépésztem. Szerintem. Szép. Igen. Waterfall Bridge. De hol mondja? Ha itt leugrok, meghalok? Ja, de jó, akkor meg sem próbálom. Waterfall Bridge. Van itt Bridge, meg Waterfall. Láttok ilyet? Erre még nem voltunk. Na jó, nem tudom mit csináltok, genyó, mert én most itt kitépéztem az Doboz? Menjünk vissza izé Halszínhoz, nem? Itt van. Mi gyertek ide felém. Hol vagy te? Mindenki erre, marra, össze-vissza. Áááá! Hát én kitépésztem véletlenül, és nem tudok visszamenni. Nyomjátok addig nézletiteket, vagy nem? Nem értem, tudsz visszajönni. Hát nincs tépi, ahol vissza tudom. Miért jöttél ki? Hol vagy most? Most valahol a Wildernessbe. Most amúgy a campbe, de amúgy nem tudok visszatépézni, mert nincs olyan hely. Hát fuss vissza, XD. Very well. Oké. Halszínnal beszélni kell. More for me. Itt van nálam egy... Egy XP-t kaptam. Brakkal. Szívesen. Cage-be bent van Brakkal. Megvettem egy pat. Meg vannak itt izék is, enemik The is. ringleaders have to die. The very natural order of things is in debt. You did it. You no. Hát visszamenni nem fogok tudni, amúgy csak Praise you, my friend. Killing's never my first choice. Na jó, de akkor visszajössz? Nem tudok visszamenni, mert a Goblin campbe kívül ott az összes Goblin, amit nem öltünk le. Azt mondta, hogy visszamenjünk majd a grófhoz, mindjárt vissza kell mennünk. Halszín azt mondta. De még itt még nézd előtt, még van itt a logom amúgy. Legalább az izé még kéne legyen. A Waterfall, nem tudom, mi Jackie Chan való. Ami Waterfall, szik te meghalsz, vagy mi van most? Ja, és? Valaki a harcolsz? Eddig. Kapták a charge-ot. Kiket öltél meg? Hát én húgyosokat. Goblinokat? Genyókat? Ezt nézd. Bám, mekkora heal. Mentek már akkor. Itt van még egy izé, de ki kell nyitni a cage door-t itt. Találtam valami kulcsot amúgy, nem tudom, hogy az nyitja. Kösz. Szívesen. Hopp. Beszél húgyossal? Én? Ez amúgy velem beszélt, pedig most értem csak ide. Mi mindent velem beszélget? Nem is velem. Gonna find me a new tribe. One that appreciates the old ways. Opni mindent? Tényleg. Ennyi? Hello. Hogy fut, kenyó? Hát nem lehet utána. Na gégé. Nézzetek körül. Töltem följéket. Tudom, van itt meg valami. Van valami moon genya. Valami fal, nem? Azt nézem én is. Jó, igen. Na várjál. Hú, te ez a játék. Melyik? A kamerám az végigbe akad. Te mit csinálsz? Nem tudom, van itt ez, aztán itt ilyen... Ütögeti. Mi van ott? Ez mi? Mit? Puzzle. Ami Waterfallról van szó, itt fönn már van voltunk már? Waterfall vagy te de ezt nem ember. is lehet nyomkodni, ezt csak nézed? Aha. De felmászok. Nézed. Úgy puzzle amúgy. Aj. Hol lehet pingálni? Alt, jobb. Alt, bal. Jobb. Jobb. Másikba. Szevasz, én is tudjuk. Arra nem jó, mert... Hopp, azt kiraktam.
Szevasz. Nézem, hogy merre voltunk, merre nem. Itt erre nem voltunk mi, na, vagy? Teszi ki még ugrál amúgy a fa peremeken? Nem tudom, gyorsabb lenne, futnam el, utolérem. Hogy lenne már gyorsabb? Utolértelek kis törpéve. De ez itt van egy chest. Hopp, chest. Hopp, ott is van egy chest, hülye. Ki kell lesz. Föl kell, ez magasan van. Hol vagy te? Hát itt. Van egy chest, nézd ott. Szinteték 2 hónap. Pokcsámp. A jó kaja ajánlás mostában készítettem. Hát én főleves csináltam, az nagyon jó. Hogy... Hát most nem csináltam semmi olyan hogy hú de jó kaja. Csináltál főlevest, akkor tudsz sült levest is csinálni? Na várjál. Nem voltam még. Van egy gomb. Ez mi? Ez egy hol? Talán fönn egy orb. Valami. Nem tudom, hátszintettem. De most ez nem olyan nagyon hú, de különleges kaják csak. De várj, már itt ez... Várjál csak. Akinek tüze? Én neked adtam egy csomó olyan húgyat. Dobjak olyat? Dobhatok? Aha. Az nem fog visszaváltozni. Aha. Igen, és most? Most... Nagy ajtó. Itt is van egy ilyen valami. Ha, hülye. 280 gold van. Azt ki mit adok? Jó sok loot van, gányom. Hopp! Találtátok már? Hopp, valamit találtam. Át kell férni valakinek. Átfértem. Nem, biztos nem fogok ezért átváltozni. Ó, itt a puzzle. De nem muszáj átváltozni, hát bakker. Jövök vissza hozzá, hogy gyalog mutatom merre kéne. Ahol a priestess megöltük a kis szobába. Jó, magyarul beszélj. Hello? Jó, az. Itt nem mentünk el balra. XD. Itt jöttem ki. Valahol, ja itt. Hehej. Mit morogsz te? Jaj, rám ugrik. Aha. Hol a... Milyen az, hogy... Valami journal volt valakinél. Genyó. Valahol mondott valami journalt. Vissza tudod tölteni a mentést? Me? Hát már nem tudok bejönni a campbe. Ahogy nem. Hon vagy te? Kint a faszomba. Ja, mert mindenhol guzé van? Törpék? Igen. Diszkóba? Oké. Úgy kell amúgy. Jobbra nem tudsz eljönni ott? Hogy? Kommandba vagyok. Ja. Ez, meg ez. Várjál, kéne gondolkozni, gondolkozhatsz egy kicsit. Teli legyen, és az alsó az meg üres. Melyik töltés az? Előző, hát most mentett. Még egyet? Ja, ugye most itt csak? Várjál. Aha. Nem voltam főni meg ezért háborúdik. Nem voltam kommandban még pont a mentésnél.
Ők ideben nincsen TP amúgy. Hát... Most nem találtuk meg. Mondanám azt, hogyha lementünk, nem tudsz, de... Tudom. One day I'll catch a break. De nem tudom, hogy az... Na mit kell, hol kell tenni? Mindenhol legyen valahol egy, izé? Hát a felső teli, két jobb oldali meg itt, nem tudom, felfele. A faszom tudja. Nem a két jobb oldal is tele is az a mögös, nem? Találtam valamit. Piklokkolni kell ezt a levert. Mindjárt leverem. Pikpokkod már, pikpok. Itt te. Pikpok. Nem tudom, azt miért kell pikpokkolni. Hopp, szép munka. Én nem az lopnak, még semmi. Pikpokkolom. Szép pokolás pikkel. Ez így jó lesz, csak be kell forgatni ezeket. Na, működik. De most mit csinálsz? A pikpokoltam. Ilyen sokáig pikpokoltam. Hopp. Közben még lejtettem valamit. OC. Én csináltam? Felvettem. Most nem ez lett még? Nem, ez lever nyitotta ki. De várjál, mert csak eddig nyitja ki. Nyitod? Pedig így kéne lennie, amúgy. Most így nyitva maradt. Kimarog. Ja, hogy most megyünk, tudom hol megyünk, gányó. Hova? Nem megyünk. Hopp. Mész le. Azt neked jó utat. Na majd lentre. Megkakat kell lépni, gányó. Rezeg, vagy mi remeg a kezed. Rezeg a lett, remeg. Le is esett valami, vagy hopp. hallottam. Leírtél már? Én majd mi lent is vagyunk. leírtünk. Jó napot. Vigyázz. Ez jó. Mi kell? Jó, igen, jó. Jó van, addig én itt el vagyok. Nincs itt valahogy TP? Nem találunk TP-t itt. Nincs. Jó, megyek az Emerald Grove-ba, szevasztok! Amúgy oda is vissza kéne mennünk amúgy, Emerald Grove-ba is kell mennünk. Nem menjünk oda? Nem tudunk ide jönni, nincs kéne valami TP-t találni, genyó. De mit csinálsz, meg halsz? Ezt kilopjuk. Mert Sziki, te mivel harcolsz, genyó? Godzilla-val harcolsz, Sziki. Megölt a Godzilla-t. De szétlövik a bogyó, gyere onnan! Bogyó. Genyó. Normális ember. De lehet, le kell lőni ezeket, nem? Nem lehet. Ja, ezt te. Na, ma nem lőni. Na jó van, ezt előbb is csináltad volna. XT. Iron Torch, Receive Condition Burning, GG. Mit beszélgetsz az ügyekével? Halsin will likely want to thank you too, mind. He returned just a while ago. Találtam egy médium sapit. Nem De valakinek? Nagyon komoly. Ne főnék, mint kommunikál. But perhaps we need not speak of farewells. Oké. We'll join your camp tonight to celebrate if you'll have us. Aha! Te vagy? Nem. Az ki? Jönnek majd ünnepelni a campünkbe ezek a hülyék. Jó, az jöjjenek. További jó puzzle-özgetés, én keresgélek meg Mi ez, Fox? Ez? Mikő? Hopp. Ez médium, nem tudok médiumot használni. Azért. Ja, akkor az jó nekem. Réfa. De miért nem tudsz szólni? Smite spell? Egyikünknek sincs smite spell. Én lightot tudok használni. Bard vagyok. Legközelebb nem találok ilyet.
Ciki hon van már? Ezeken felfele. Jaj. Aha, nem, a Ciki hal. Felfelezek, ugye? És itt hagyjátok a legdurvább könyvet amúgy? Én már olvastam. Hát ez egy dolog. Gyere ide, Ciki. Kecske, genyó. Jaj! Töltsen vissza. Nem, lehet firiálni. Majd megadom, bazd meg. Majd biztos én nem. Nem tudom, Ciki mit csinál, de itt hagyott bennünket. Menekült állat. Bent voltatok már? Itt minotaurusok vannak, genya. Az nagyon fut, az álljon meg. Te mit csinálsz? Te kombatban vagy? Aha. Isten. Van 2 minotaurus. Mennyi van Taurus? De ez 84 HP van. Találtam egy durva kulcsot. Na jó van. Találtam egy nagyon kemény kulcsot. Ezeket megöljük. Ravasz kulcsokat keres, főni össze-vissza van, Ciki egyedül harcol. Jó team. Itt vagy. Nem, csak kereskedek, nyugi. Nem vagyok egyedül, itt vagy. Ja, itt vagyok. Na jó van, ezt tudod, véged van, genya. Kereskedek. Oké. Csak semmi. Ennek segítsek ki. Fény neki. Segítek. Na mi van? Megjöttek a csapat. Itt is sebez még már egyet. Nem tudom. Aha, kellemes. Whoops. Bam. Jézus Krisztus. This'll be me. 55%, nem ér? Semmi a skillom, nincs, elfogytam teljesen. Nekem sincs sok. Egy izim van, egy level spell slotom van. Hoppa. Én elestem, srácok. Kaptad bavasz, én nem. Nagyon könnyű a srácok. Persze, könnyű. Hittem a utat. Amúgy. Hát. Úgy. Short ezt mehet? Gyertek ide, mert itt Nature van. That took the edge off. Nature. A Cikinek van nature. This stuff is Neked everywhere. se sikerült. Dehogy nem. Mikor? Mi történt? Semmi? De jövök. Ja, hagyd nézem. They are coming, I am coming. They are coming. You are coming. Nem, Na, jó van. mindenki kell. Mindenki kámol. Akkor ők jönnek? Szétlőjük a kristályokat? Biztos lehet belőle craftolni valamit. Azt halt. Semmi? Nem esett olyan darab, amit fel lehetne venni? Akkor még lőhetem szét a kristály. Nem tudom. Hol a tökönbe vagyunk amúgy?
Én nem tudom, milyen. Vagy alá. Mit csinálunk itt? Keresgélünk. Nézelődünk? Gamer. Broken bones Oh. must have fallen. Hopp, itt van. That's curious. Igen, Fox felvette a világot. Anyád, Kessi. Te mivel találkoztál? A bombákkal, bazd meg. Jó. Most a 3 kis oda veszett. Mi? Fox. Ja? Ó. Na mondjad. Anyádat még. És ott fel se tudunk menni? Nem mentett el a Minotaur kill után, mi? De. De. Akkor már. Kaptam egy sapkát. A fővenni újra kell venned, amit csináltál. Beszoptad? Most meg fog beörülni. Ó, hát de Gessi, felrobbant a testem. Hát de mert rohansz, mint egy buldog. Hát de boldog vagyok. Nem kell újra vennem, hála az égnek. Nekem igen. Újra kell gyűjtögetnem a faszom gombákat. Naturál. Ja, nem beszélj ma naturállal. Nem kell. Persze mennyi. Gessi, hussoljatok fel. Hol van a naturál? Hol? Hova kell menni? Itt volt valahol. Hát jó, és most itt vagyok. Na, akkor most nem sikerült megdobnod. Akkor ilyenkor mi van? Hát akkor most elrontottuk. Úgyos gyerekek. Úgy most nem tudjuk meg, hogy you are coming, they are coming. Adtam Foxnak megint egy sapkát. Nézem. Hílelős, magadat is hílelt, a másikat hílesz. Nem rossz. Na jó van. Szükültem mi a jó. Mi van itt? Itt? Haltunk az előbb? Trápák vannak, vigyázz. Elmentem. Be wary. This place is trapped. Tüki mind a 3-ba belelépett. Jaj! Na jó van, Fox! Na jó, akkor ti nem jöttek fel. Beblokkolt. De nem áll, hát én már feljöttem. No, most gyűjtöttem újra. Ja nem, itt mentettünk a lépcső alatt. Hál' Isten. Gyűjtöttem újra, jaj, most vigyázz. Van, aki üsse ki ezt a kis gólemet? Nem adom oda, soha többet. De mi? De itt már oda. Sapkát. Nem a régben állom van. Mit csinál? Én feljöttem, What the fuck? Hát azt hittem, hogy csak ketten akarunk feljönni, Sziki. Felrobban. Felrobban a gyerek. Hát in-game. Mert in-game felrobban. Biztos nem OC. OC. Trap. Be cautious. Ne ugrálj már! Trap. Be cautious. Adjál békén? Best be on my way. Mentenem kell itt legyen. Na. De mit csinálsz, hogy? More are coming. They're coming. They're coming. Nagyon jó beszélgetés. Hát keci. Van ebben? Figyelj. What's happening here? Ezeket amúgy szét lehet ütni, nem kell szét. Nem mondjuk az tördű volt, de... Zentarim. Mercenaries and cutthroats. Useful friends, if you can afford them. Volt 3 piklok ebben. What the fuck? Ezt nem tudom szétvenni. Watch how you go. There's a trap. Ez meg csapdás. Mit csinálsz?
Jöjj, gyerek. Na, ez most adott sárdot. Jó. Még egy. Van itt egy láda, meg itt van egy láda. Ez itt reppes. Reppes? Van egy lift. Ez is zárt. Ezt most nem nyitottam ki. Üzenem volt a másik mellett. Tehát meg lokkolva is van, ugye? Úgyhogy figyelem is. Of course. Fő nagy beszélgetős. Kesudió. Doesn't work. Doesn't work. Doesn't work. Mm-mm. Doesn't work. Működik? Ussolj már! Ennyi volt? Vissza. Én buffokat ti nem vesztek fel amúgy hordóból? Én nektek hagyom az utalást. Ezért mész te előre mindig. Volt egy hordó, benne volt 3 torcs. Ah! Hogy mentetek oda le? Oda kattintottam. The spores confuse Mit the tényleg? senses. Ó, jaj. The other mushrooms are. Timask. Gyere onnan, Ziki. Spores confuse the senses. Ó. Not sure what the other mushrooms are. Aha. Hehe. Awesome. Jó volt mi? Timask. Itt hide-olni kell. Not sure what the other Itt mushrooms már are. vannak hullák szembe. Ott jobbra fent. Jobbra vannak. I should speak up. Fox? Jó. Can't slow down. De végig pirosba megy. Van loot. Kilőjük ezeket a gedvákat, hogy beszélgessünk vele. A kutyafáját. Fox, basz meg. Mit csinálsz? Semmi. Túljócskázunk, te meg szinte. Lootolok. Berobbant minden. Inkább akkor tényleg hagyj ránk a lootolást. Mehet? Mi mehet? Hát de meg akarjuk. De miért nem, akarod nem meglőni? beszélünk velük? Nézzük be, haverok? Hát kérdezd meg Hát tőle. nem tudjuk. Ö... Én sneakelek addig, amíg beszélgetsz velük. Jó napot, mondd nekik. Jó napot. You were swallowed by a chorus of turbulent Lehet, hogy jó fejek. through one creature's Nem úgy many tűnnek amúgy. voices. Itt írja, Na, hogy kinézett szeretik a föl. zenét. Aha. De nem úgy működik a világ. Sovereign, she has come. She is Miért? Teged ismernek. The choir fades. A Hogy single nézek ki? melody rises above the others, Csupa retek, brassy retfenomány and fürdészik. commanding. I am sovereign. You see a Ez vision. Sobrin. De amúgy Your fürednék veled. lifeless body wrapped in fungal Meghaltál. tendrils. The Gégi. sovereign Szikinek ennyi volt. is threatening you. State your purpose. Azt a mindenit. Válasz valamit? Mi ezek vagyunk, nem? Travelerök. Seeking Adventure. Ez Sziki. Jaj. Ja, ez Sziki. Uha. Sikerült. Lehet volna. You detect a distinct quiver in every note. These creatures have experienced recent tragedy. Tragedy.
Fungal roots weave through your mind, seeking your true intent. The sovereign drones a new melody, cautious but welcoming. Descend to me. Let us speak in flesh. The persistent music coaxes you forward. The sovereign expects. Na. Mehet, azt mondja. Már lőtte volna. Ott tudok beszélni? Te mit csinálsz ki? Nem tudom, csak rányomtam izére. Valamit loptál? Nem. Én valamire rányomtam, aztán még nem is lopás volt, csak piros volt, azt nem tudtam, hogy most akkor az most rossz. Ja. A piros az jó. Pirosat mutat a lámpa, nem tudtam, hogy az most rossz, nem lehet menni. Never wanted the easy path. Mi volt piros? Ez? Waypoint, Discover. Hopp, főni. Ja, az jó, csináljátok, amit csináltok. Gyere, találtunk új barátokat. Igen, ez sereget. Akkor most már mehet? Még tudjuk hívni a trollokat is. Itt van egy bika. Várjál, már beszélget halottalázom. Valami sötét törpökről beszél. To be one with the circle. Magic behind the door. Ott vannak a cuccok, a loot. Bármit is jelent. Mehetünk a doorba. Gnome Death. Na jó van, Gnome Death. Én követem a hogyost. Halálig. Ez két. Hát akivel beszéltem. De nem, itt is van valami. Követem halálig. Jaj. Drawn, crazed by bloodlust, bearing down on a young myconid. A frightened myconid circle conjures mildewed vines. They insert it now belongs to the circle. It will obey the sovereign. Aha. Milyen szép arcom lett. Meg most nem is tudtam, hogy el tudom nyomkodni Space-el magamnak azt, amit ti beszéltek. Én nyomtam el amúgy. De nem. Magamnak én? Igen. Hamarabb benyomtad, mint én. Én is elnyomogattam most. Itt van a shop. Ej, shop. Mit adsz, ugye? Miért van itt egy törpe? Neked tesódat az előbb ütöttük ki. Dick. Ez volt piros! Mit csináltál? Na, Szüki megnézi ezt a börtön. 15. Or perhaps not. Your mind is far more complex than that. The feeling is mutual, friend. But I found that there is as much to learn from an... So it is with the Myconids. They live in harmony. Myconids and I are working to improve conditions in the Underdark. This need not be such a dire, hostile place. It's curious to find a surface dweller here. What has brought you down so deep? Gombákkal. Vannak gombáim. Nekik tudom adni. De én nem tudom, hol vagyok. Azt tudom, mi van itt nem. Azt mondtam neki. You were infected by an illithid tadpole? It's a miracle you're still intact. You must be worried sick, but have no fear. I have a friend who may be able to assist. Már neked is, de mindenki tud segíteni. Nézzétek, amúgy ti beszélgetek? Én is beszélgetek már rég. My zircon samples need constant attention. It is. This adventurer has an illithid tadpole inside her head. But she hasn't turned. No cellomorphosis. Hopp, figyelj már. That's impossible, but intriguing. Ezeket nem szeretjük. Are you looking to have it? Kápas fejűeket. Ha? Mindfield, die! Open your mind. Szevasztok, önjöttem. Let us see what lurks within. Igen, jó.
Gyere, bele a gyamba. As a Mellow's mind Nem pierces hiszem, hogy yours, úton útfejlen találunk is húgyos embereket. Mindenkinek hagyjátok, hogy a fejetekbe nézzen, hogy megbélyegezzen, hogy kinyomja a szemeteket. Nem bírtok figyelni magatokra. Kalandokra vágyunk. De ilyenre? Kíváncsi vagyok, mennyire lesz neked jó ez a kaland. Figyelek? It appears to be in some form of stasis. Igen, kérdezd meg, ki tudja mert? It appears to be shielded from physical and magical influence. And even without the shield, the extraction would involve severe cranial trauma. It is not ideal. The process would surely kill you. GG. But not to worry. Should you transform, I will happily perform a new examination. Mehet. Igen, jó. A Nautiloid? Fascinating. I have never set foot on one myself. They were our warships during the greatest eras of the Illithid Empire. We ruled the entire astral plane from their decks. The design was lost when the Gith rebelled and ended our dominion. Of course. Ezek halottakat áznak forrákkal. There may be a way to bypass that stasis. There are many alchemical substances. És duergárokat kell megölnünk, majd te találkozunk velük. Mert ők egyességet felbaszták, aztán ide gyilkolni. Szóval összes duergára halál. Várjál már, Sziki genyó! Nem hallod semmit, mert tunyasápit üvöl. A fresh tongue of madness and Timusk spores. But be warned, in their natural state, both of these mushrooms can be quite dangerous. Timusks cause confusion in those that approach them. The tongue is self-explanatory. Lovely. The Underdark, of course, although they are quite rare, and their discovery perilous. I imagine Lenore would have them in her possession. She served Mistra as a cleric. She is quite fond of her garden. Lenore has always been a lonely sort. Nature was her only companion. I offered her the chance to join the society, but she refused. Her experiments on Susa bark took priority. May your travels be... Na jó van. Gányó, itt... Na jó, ciki. Kopjatok le, az volt. GG. Ezt a Cthulhut most megöljük, nem? Ő segíteni akar. Jó van, ezt segítsed. Jaj. Várj, ennek van shopja, nem? Hopp, aha. Nézzem, mit van. Kékítem. Van olyan shop, ami Scorching Ray csinál? Gányó. Anyád. Tölt csak vissza. Várjál, még ne. Ne volna, várjál. Miért töltené vissza? Visszatöltöd. Nekem fekete képernyőm van most. Na jó. Ez mi? Elrobbantam a méregbe. 12 HP miatt visszatöltöttük. Még jó, hogy... Ebben semmi skillem nincs, long restelnem kéne. Hadd beszélgessek ezzel véve. Ez rengeteget ér. If anything in my private collection is to your liking. Jött le, boss. Tessék, Sziki, adtam hírt, de ezért legyen nálad, hogyha nem lenne már más híred. Na, itt lopás történik amúgy. Csak a jó dolgokat vettem el. Egy nagy potit, meg egy invisible potit.
Az asztalról. Már? Ugye, téged megbasz. Nem vették észre. Orákulum idején ezt megbasz téged. Nem vették észre. Orákulum meg fog baszni. Van Szikinek egy jó stuff ebbe. De ő is átváltozok. De szerintem az számít, hogy nálad van, vagy az nem, a stuff az sem számít. Nem tudom. Ej. Van benne ilyen újraélesztő scroll, megvegyem azokat valahogy. Nem tudod, már 1000 gold. Mindjárt intézem. Van 1600 gold, nem? Tehát van annyi, mint a fene. Nálam van 2, Bovaznál 2, nálad is 2, Szikárion 3. Újraélesztő? Igen. Akkor az sima. Félek, hogy észreveszik, hogy lenyúltam az asztalról egy-két dolgot. És hogy vissza kell csinálnatok, amit most vásároltak. Na, vettem cuccokat. Nézd meg mi van a kezemben, nézd csak meg azt. Kolbász, szalámi. Kijöttek egy szalámival, genya. Adok főni neked egy gyűrűt. Menj már létse. Addig én megpróbálom tippokat elni egy dále. Mit adtál? Gyűrűt. Nice. Gyűhű. Nem bírok. Na jó van, ez jó volt, jó cuccok vannak amúgy. Még egy staffot nem tudom, hogy ez jó van neked, vagy nem. Na tudom, elmentsem megint, vagy megvagy már, vagy? Nem bírom. Nem férek oda mögé, hogy ne lássanak. Ja. Elmentem. Ez a Mizu. Rosszul van. Meggyógyítod nekik? Megkérdezem, mi baja? Semmi. Kösz, nem mondja. Nem bírjuk fejleszteni úgy egy scroll-dal? Az ilyet. De hát ez dead. Ja, hogy annyira. Aha. Nem player. Aha. Angry. Kíváncsi lettem volna akkor mi történik. Mit mondott Sziki a főnök? Meg kell ölni a törpéket. Ja, a dark törpéket? Something's on my mind. Creature. Ugyasod. High speed. Ja, itt meg a tehén, haverod. Jó napot, tehén bácsi. Szerintem nézek valakit. Én is mindjárt nézem. Tell me of home. Nem én nézek, én beszélek. It reveals its own home in reply. A humid cove filled with decaying myconid corpses. Dwegar destroyed my people. I am a sovereign. This circle does not welcome me. But I have heard the song. You mean to cleanse the Dwegar rot. I mean to join you. I am the danger, and I am the cure. They erased my people. I will erase. Van gyűrű a mézének. Babaznak, ha kéne. In death, your Mehet. foe becomes Van még egy gyűrű helyem. Acidot ad a mézére.
weapon attackokra. In the Underdark, and I will follow. And? Megvetted, vagy kell pénz? Nem vettem meg, mert... Itt van velünk valami gombagenyó. Hello? Aha, szereztem egy haver. Szereztél gombagenyót? Elmentsem. Elmentem. Hoztam izét, szállított húst. Na? Mit tudtunk meg? Elmentetted? You see a fella on his own on your way in. Dwarf. Balin's his name. Mit tudtunk meg? Hogy ez segít nekünk itt megölni mindent. Törpéket? Valami rohadást. Rohadásról magyarázom. Rohadás? Nature fail. Gyere csak ide, Sziki. Ja. Ide kéne jönnöd hozzám. Nem érek rá. Úgy a csip, azt akarom. Ja? Rókafarok kiváltás volt, nem figyeltem. Hú, de csipi a testem. Hopp. Monstrosities. Hát te főni? Jó, a gombát nézni? Craftolgatok? Jó. Ilyen nagy craftolós vagy? Hogy is kell ezt? Hát. $800 gold ez a genya. Mi? Armor. Tetszik? Vedd meg! Ha van 2200 goldom. Azért vedd meg, jó ez. Jól áll, jól érzed magad benne. Vegyed. Ezeket a scrollokat használjuk amúgy? Igen, hát kéne használni. Bevaszta megvetted a gyűrűt, vagy nem? Nem. A melyiknél? Aki veszi, ki beszél? Ága. Ki vedd meg a gyűrűt. Azt kicsit. Szikin 1600 gold van, GG. Finish the master weapon. Kell valakinek? Ez a ruhám, ha most a inventory-ból.
Nem nagyon. Nem. No. Tudom. Ő recseg ez a kis gomba. Hopp. And still fresh. Some monster did this, marking its territory. Ez GG pont eltűnt. Mint egy nagy kutyámajom, itt rohangálom úgy. Mi a geci ma az? Kutyámajom, nem ért? Éj, ez nem jó. Oké, valahol. Lehet, hogy berakom a táskába is. Oh. Igen. Ah. Hú, horror. Aha. Nem tudom, mit csinál, az nem. Jó, musztikáltam. Na mi van? Aha. Hoppá, meg a csatit. Hívta, nem jött senki. Nem jó hülye. Nem majom, meghalt. Fel van az a hülye. Ja, hogy felettem, kerestem, hogy hol van. Blood follows me everywhere. Ezt kapta. Valakinek csúnya vége lesz, barát. Neked vagy nekem? Valaki borulni fog. Mentsé? Ma mentettem. Ja, mindenki hívja haverény. Hm? Egymást hívogatják? Hoppa, baszt. Két kör reinforcement. Meg tudjuk ölni fel? Majd lög le, ha meguntad ott. Jó, hogy ide jöttem, nem? Nem rossz.
Mit csinálsz amúgy? Fényted. Ugye tényleg az jó amúgy, mert sötét van itt lent alapból és advantage-ünk lesz, disadvantage-el. Ba volt? Jó. Pihensz? Elfáradtál? Gyerünk, bassz szét. Csak bavaznál van a növény. Valami a hülye. És mi baj? Nem jól nálam van? Hát... Silencer. Silencer. Mindenkit körülötted magaddal együtt. Az mi? Hipnotizálva vagyok? Na igen. Most mi van a fejemmel? Te is hipnotizálva vagy? Bovaznak nem olyan baj a silence amúgy, mert neki nincs olyan nagyon, mit silence-elve legyen. Tehát... Most már tudunk ütni. Miss? Aha. De valakit lelőttetek amúgy? Nem tudjuk. Nem. Volt az előbb... Volt előbb előbb egy izé? Ott lóg fent. Ja. What the fuck? Nem érek el senkit? Ezzel se. Engem érdekel. Mit? Ha mondtad, hogy nem érdekel senkit. Nem érek el senkit. Na, azt mondtad, hogy Ja, érdekel. nem érdekel. Kaptad. De ezt ki tudom venni magamból, ezt a növényt? Nem droppol nekem. The corpse regards you lifelessly. Kilutaltuk a hülyéket, Fönti? Várj egy kicsit. The spells. Ami izé, valami nagy workshop forge, vagy nem tudom mi van. Valahol. De mit csinálsz amúgy? Hol Hát vagy, engem Sziki? megtámadtak. Sziki ma, de valami méterek, kilométerekre van. Jövünk. Aki még mindig benne a növény. Mi nincs? De ebbe vaszba. Kivegyem? Nem tudom. Nem mindegy. Akkor nem megyek mellé. Jövök közelebb. Jaj! Mi ez a genyó? Egy giliszta. Nem érek el odáig. Én sem. Jó. Mindig esik az eső. Baszom, maci. Oda ne gyertek bele. Dead Lily. Meghal a gombánk amúgy, csak mondom. Mennyit sebez ez? 52. 8-től 52. Akkor ilyet adtam neked. Köszi. Sís. Meghal a kis emberünk, genyó. Hát mit lehet ezzel csinálni?
Nem tudjuk prónolni amúgy ezt a tököt? Hát ezt nem hiszem amúgy. Bár azt ugye. Igen, meghaltunk. Most kapott egy 51-es. Meg egy missz. Na kégén. És belement. Elment? Aha. Nem, de megdögött a szarom. Jó, az 6 hajó. Hát figyelj, ez most belement saját magától az évbe. Itt fönn amúgy megnéztünk mindent? Itt van fönn valami camp. Tudtam, de a long rest az most nagyon vannak. Semmim nincs emberek, nulla. Én már nem tudom mióta úgy vagyok. Ezért óta, a Goblin boss óta. A short rest még jók voltak nekem, de hogy long rest már nagyon géne. Ja. Ássad fasz. Kaja. Mindenki lofápja. Hát egy long rest mindjárt amúgy. Is buli lesz, nem? Vagy mi lesz? Buli? Buláj. Hogyan? Csinálod? Ej, soha ne félj, hadol, soha ne félj. Don't mind if I do. Jó. Ki beszélgetsz? Memory of Mirna. Ki ásod? Dick. Megetted a izé. Hopp, az autószív. Mi történik? Visszajött a izé kágyó, csak mondanám. Hova? Ott van. A long rest-elünk? Nem menjünk máshova. Már én kombatba lettem. Vissza lehet tölteni? Akkor menjünk, öljük meg a hülyét. 76 HP van. Nekem még 2 spellem van itemből. Megöljük. Nem tudom meglőni, semmit nem tudok innen. 5 HP. Örömmére már. Hogy? Azt megcsináltam. Az meg átkanyarintotta. Milyen armorja van. Jújjújjújjújjúj. Ez csak clothing. Hát ez súlyos. Ja, jó szar. 250 el lehet adni. Ez arra jó. Na jó van. Akkor kempelek. Szevasztok. Finish the master with weapons, hadd nézem csak, végig kapjuk az update. Ah! Mert felvettem a Sulfur lófaszt. Ez ki? Ez Főni? Főni? Főni mi van? Főni nem jó neki. Főni? Főni? Kicsit vékony vagy. Moisture drips down your forehead. Neked fáj? Shoots through your fingers. Te megettél valamit? Főni mi baj? Pressziót hányni akar? Lehet a hányás. Hányja. Biztos nem jól tettél. Your finger traces the arc of your lips. Wetness, sweat, blood and saliva mixed into one viscous liquid. Minden szart összefogasz, nyalogatja az ujjait. Hopp! Nagy te csajod. Hé! Na ezt te értetted pedig, amit mond. Igen, azt mondta, rohadjál meg. Nem ér mondom, hogy érek neked. Te barátnőd ez. Your bones popping, your flesh swelling. I can. I see it in you. I feel it in me. Megőrül. We are lost. I will be quick with my blade. First you, then the Na jó van, others. a kempingbe is kombatba kerülünk, bazd meg. Your minds intertwine.
You sense a touch of uncertainty, a touch of disgust. Akkor azt a kártát se tud vágni. Mehet, nem? GG. Én semmit nem látok. Ilyenek vannak. Nyugodtan írogasd. Nem jött dobtál, vagy mi? Nem látunk semmit. Legalábbis én. Most kezdődött el. Nekem a animáció. Van csik ilyen nyugodtan, van pár állítás itt. Settings, felkelti a settings. Nem jó dobások amúgy. Nem tudsz dobni. Bagos, nem látom én se. Lae'zel's fear grips you. Not fear of death, fear of insignificance. The great warrior Lae'zel, a failure to her kind. She will wield no silver sword, ride no red dragon. Forever unknown to the great Lich Queen Vlaakith. Melyiket nyomtad? I cannot trust my own mind. So it seems I must trust yours. I will wait. But know this. I am watching. If the sickness does not pass come dawn, I will end us all. Hát mert akart valamit, csak fülni, nem ment bele az erőszakos játékba. Miért fölni? Hopp! Most magatokat látjátok? Olyan flash kaptam. Hát ez vagy sziki, vagy én, lehet magam. Aztán mindenki magát látja most, elvileg. Meg amit csinált a második karakternek. Ja, ez a haverom, akit választottam. I saved you before. De szép karakterem van. Don't worry. Végig megment. You will not become a mind flayer. Not while I'm around. I'll protect you. Anyád, ez a csaj abszolút unit, már is felejtettem, mi akkor csináltam geci. Ez hogy 2-2 méter, bazd meg. There is great potential within you. It comes from that parasite. Your instinct is to resist the power it gives, but you must accept it, nurture it. I will keep it from consuming you, but for the sake of both of us, you must learn to wield it. Fight for the fate of Faerun. A fight we are losing. For now. You can change that, but only if you embrace your potential. I have to go. The enemy is closing in. I will be back. Hello.
Üdv főni. Csavasz. Mi már alszunk. Hopp, mindenki alszik. Jó pét nektek. Hogy világított? Hey. Na, akartok parazitát? Ezt kiadni. Én megeszek egyet akkor. Hol van ez? Nincs is az inventory-mban ilyen. Nálam van 4 darab. Azt látjátok, amit én... Hát, és akkor most meg lehet enni, vagy nem lehet, nem muszáj megenni. Egyet, hát nekem azt tanácsolta a haverom, hogy meg kell enni egyet. Na hát akkor jó étvágyat nektek. Hol van? Úgy nem, azt mondta, hogy meg kell tanulni együtt élni vele. Használni kurva jól. Hopp. You have grown your power and improved your chances of survival. Jó. Na, tudtak ilyet? Nem, mert nálad van. Te akartok ilyet? Aha. Persze, mindenki egyen egyet. Egyet te is. Nem tudom átadni. Jaj, nem tudok átadni. Nézd meg, ezért nem tudom átadni. Dick, lököget. Közös van amúgy. Mit? Közös van. Ja. De mi? Ja, ti is kaptatok? Jobb felül térkép mellett? Ez közös. Jó, ez közös? 7 darab van. Ja, akkor nyomogassam el. Én nem is tudom elnyomogatni. Aha, akkor adok nektek is egyet-egyet. Nem, nyomj egy betűt. Köszönöm. És ott van felül, hogy Illicit Power. Vagy ott van az a szár. Igen, de most már egy 9 vagy odaadtam neki. Na, húha. Most meg kell egyem? Térkép mellett jobb föl, ott van 9 darab, rá kell kattintani. Igen, és? Evolváljam. Jó, evolválom. Nyom, nyom, nyom. Van? 2-t elnyomtam. És elnyomtam 2-t. Mehetek többit. És 2-t nyomtam el. Nyomod. Én is elnyomtam 2-t. Nyomod, az. Kutya. Beszélj vele. Várja, ki van nyomva ezen. Bark. Animalus. Bocsácsos. You really did it, huh? Well, what Friend. can I say? If you got a little boost from Erre the hagy, tub, in fact. megkötellek. Kis dogó. Got any going spare? A hülyék hol vannak? You know, I think I would. Bit surprising, but I'm starting to see the thanks, soldier. Nincsenek itt. Hey, soldier. Mit? Nincsenek itt a hülyék a drónból, vagy mi a tökömből. Hát, arra mentél, hogy mehet a buli? Vissza tudunk tépézni oda, most van tépénk. Én meg beszélgetek Shadowheart-tal.
halszonnal nem is találkoztál még elvileg. Nem mentem oda hozzá direkt. Aha. Most oda megyünk? Majd. Ott bent nincs tépénk. Még be kell futni végig. Ennyi jó. To put my hands on everything. I don't. Lady Sharhoz is elmegyünk majd? Elvileg el. Hát papíron, ha mindent megcsinálunk, akkor igen. Shadow Heartnak adtam, még nem lesz valószínűleg semmilyen, mert velem kéne, hogy jöjjön akkor azt hiszem. Jó, itt izénál várok, halszín. Addig beszélek Damonnal tényleg, hát nézem csak. Vagy démon, vagy mi. Te mit nézel? Let's move. Az szép hányási. Igen, igen. Most ki kell visszatépézni? Hát én eljöttem ide halszínhoz, nem tudom. You saved us. I wish I had better, but this is all I have. Eddig is estek ilyen... Overgrown ruins. Nem figyeltem. Mik estek? Levelek, vagy tollak, vagy mik ezek? Ó, ezt nézd, ott mi van? Hol? Anyád! Kilométerektől? Addig harcok, meg jött a befényseket. De ők meg ránk várnak. De hova? Valami faszom városba elteleportál. Emerald Grove. De vissza tudunk jönni utána? Igen. Én ezt látnám amúgy. Én se tudom hol vannak. We got the Susur bark, now we need to head back to the forge. És ott lesz, hogy jobb oldalt, hogy Emerald Grove Envy Variants. Rákattintasz szépen. Nem, nincs ott nekünk. Mi Underdarkban vagyunk. Engem nem fogtuk megtalálni. Hát, itt vagy, hülye. Láttak a bokorba. Én elbújtam, genyó. Nekem is oda kéne menni? Nem tudom. Beszéljek vele? You took it upon yourself to undertake the rite of thorns. De hogy I egész ought to címbe kell oda exile menni? you from this place forever. Instead, I shall listen to the explanation that you owe me. An error most grave, master. Körbe kell menni, vagy I valahol? beg your Beszélek vele. Grace is bestowed by nature, not me. You will stay as a novice anew. You have forgotten the ways of the druids, the natural order of things. It is up to you to prove the lessons have been learned once more. So as you say. And so it is done, master. Mhm. Hát ez nem tudom. Hát ezt én sem. This judgment, one that should weigh heavily upon her. But the grove still needs her passion. You will soon see why. But enough of that for now.
I owe you my thanks. The grove stands. Nature prevails. And again, I am in your debt. Speak to Wrath. He will reward you for your efforts. The journey to Moonrise Towers. And all the dangers that entails. But that's tomorrow's problem. Take some time for yourself tonight. Rest, celebrate. Come morning, I'll be by your side. Healing can begin. Hol van Rat? Ebben van. Megint kijött valami, úgy extraction based játék. Yes. Nem van hozzá kulcsom. Most egy percet néztem bele, csak a menéjébe, hát ez geci húgyos. A Blizzard, ex-Blizzard készítői. You done it. You brought Halcyon back. Thank you. No, thanks is not enough. May Sylvanas bless you for all your days. I cannot imagine taking on a camp full of goblins was a simple task. As am I. The grove will be whole again. Let me show you on your map where you can find the cache. Take this rune. You'll need it. Place it among the pedestals inside our library. When the wolf glows brightest, everything in the vault below will be yours. Oha! Szevasztok! Loot. Hol van? Itt megyünk be. Csumi, még a loot, sziasztok! Szevasztok! Kassé! Place-elni kell. Benyomjam, addig benyomom. Hopp. Does it save? No, mehetünk. Hey! Zorro. Milyen potik vannak itt. Húgyos ruha. Megmondom, ez ilyen early még, már kicsit tovább mentünk mi szerintem. Az jó legalább? Nem tudom. Lévet tudsz te is? Nem, hát még látszik ilyen. Szikinek jó lehet, amúgy oda is adtam neki, tessék, nézd meg. Mi ez? Hát egy szikkel. Van CC-je. Egy szikíroló. Kinél van a Susur Bark? Nálam. Hol elmegyünk a Forge-hoz? Most nem, hol van, bazd meg. Blighted Village-nél. Ez nekem nem jó. No proficient with martial weapons or glaives. Hát az akkor gatya. Gyertek a izébe, Blighted világéba. De várj, én a kortástak mellé tudok valamit még tenni már? Nem. De ott van egy slot. Hát ez mindegy. De a többi kétkezesnél meg ugyanaz van ott. Hát shield lenne amúgy az. Aha. Vagy shield, vagy még egy egykezes fegye. Ami ugye izé lehet. Hopp. Nem, a bavaszt elhagytuk, vagy szikit hagytuk el. Nem tudom. Nem tudja. Szikit hagytuk el. Blighted Village. Blighted Village és a quest, amit mutatott bejöttünk az ajtón itt közel egyben. Ide kell a Susur Bar. Susur, tegyél már ide. Nyugi már, hát jövök már. Igen? Igen. Greatsword, dagger or sickle? Greatsword, dagger, egy dagger. A daggert, gondolom azt használunk ezek van közül. daggerünk? Egy sima dagger kell amúgy, azt hiszem. Azt mondtam. Van plusz egyes. Hát nem tudom, ez működik-e. Nem tudom, a könyv mit ír. Invalid kombináció. Ja, akkor sima szürke kell.
vegyek egyet valahol? Lehet a Campfire nekem el van rakva a táskába, vagy zsizéba, vagy nincs, vagy nézted? Várja, Traveler. What's inside? Mindjárt mondom. Enyémbe van itt egy. Hozom, szavaztom. Hopp. Dagger? Dagger. Mondom Dagger, ezt szerre fölvette a karakterem. Combine. Offering. Én most rakom bele Daggert. Ahhoz Daggerjét, az figyeld, hopp. A candy sweet scent wafts forth. The Susa bark infuses the weapon from within the flames. The flames sputter away. Az mi lett, kenyó? Is yours for the taking. Ez jó néz ki. Enyém lett. Nézd, mi van nálam. Silence is targets on hit. Na. De nem használom. Köszönöm. Miért nem? Mert kettőket sebzek vele. Kettőt. Nagyon kicsit. Hát ebben a mainfagyóba. Ja. Mondjuk van nálad még egy. Ja, az a bavaznál van. Ja, én is tudom. 5-től 8-ig sebzek vele. Hóval meg... Hát jó, a Silence-vel, hogyha kell valami varázsló ellen vagyunk, vagy nem tudom, érted? Te a dogorasz, bam? Persze. Ezt akkor bam, bum. Jó, hopp. Elmented? Ja, aha. Milyen questek vannak még itt, amit kihagytunk? Nézzem, ha egyáltalán. Az mi ez ott? Az nem kell, Talk to Damon, az nem jó. Hát akkor ennyi vissza, Underdark, Susurtri, az volt? Melyikbe voltunk? Aha, ja, kinda. Susurba van. Elhoztunk. Itt van a nagy deg. És itt merre megyünk most? Van fel is quest, le is quest, föl is út, le is út. Hát fent az izé. Én tudom, izé. Az húgyos. Én csak kérdezős vagyok. Arra megyek, amerre ti mentek. Nem tudom, hogy kell megcsinálni úgy. Én tudom. Hova mész fel? Mehetünk ide. A térkép szerint mondom. Jó, ez itt, ez közel van. Jó napot! Itt mit kell csinálni? Neki kell találni. Jövünk. Veszek egy ilyen virágot megint. Jó napot! Te oda ugrottál fönn? Aha. Bemásztam. Nézd. Mi? Can't get there. Get down, get down. Nézd föl ezt. Hopp. Hey. Sziki aludt. Jó reggelt. Sziki jó reggelt. Várja. Bújj nekem. Hopp, meg kell. Passza, kösz, hogy hagytatok bújni. Meglöttétek ezeket a szarokat? Meg. Nem, belementél. Én nem. Az fél, mi történik. Kijött a hülye. Meghalt a hülye. Mi van itt? Majdnem túlélte. De beszopta végül. Jó, nem, semmi. Mindig robban. Sziki lemarad erről. Nincs itt. Kösz, hogy visszatöltem. Ja. Hello, spagetti. Hopp, duolingózik. Notifikál. Ja. Hát hol van a haverod? Nem tudom, mit csinál. Light on my feet. Az GG. Meglőtted be, az megint. Közel ment. Tudod csak vissza. You recognize the name. Bibabang. Próbálgatok, ami Mi az nincs kell? több googlós. Igen, ez ilyen. Ez puzzle.
Jó napot! Szevasz! Tudunk betépézni oda? Hát próbáld meg. Állj meg! Most beszélgetek vele. Már Jó, mindegy. Amúgy nem volt mindegy, még nyugi. Bibberbang. Ez Bibberbang. Recognize the name. Highly A flammable. mushroom that releases dangerous spores. Highly flammable. I know that. Scroll. Escape. My bag, please. I've dropped it somewhere. Thank you. Thank you. Számver, ugye? Get down, get down. Get Ott a bag. get Ott a bag. Látom a baget. Hol? Tudom. Ott látom. Hol mész? Áll neki. Berobbantatok. Aha. Igen. Jó, hogy én mentem. Hát igen. Hol mész? Áll neki, berobbantatok. Én néztem, hogy főni megy, már mondani akartam Fox, hogy itt akkor elnézzük, hogy itt robban. Hát ez nem sikerült. Mire felkezdette menni a karakterem? Cikit megkiütötték. Jót pingeltem. Az lehet eladottunk. Bibberbang. Scroll. Escape. Bibberbang. Bibberbang. Megfogtad a ilyet. De miért ide dobtad? Miért nem a gyereknek? Nem tudom. Jaj, nem menj oda, hülye. Igen, azt most menjek oda? Hát milyen scroll volt benne? Mighty step. My back. Yes. That's. Yes. I just have to. And then. Here. Hát mosolyog. Komoly mosoly fölni. Hopp. Na, te meg ő kijöttél, beszoptad. Egy HP maradt, te hülye. Na, gyere beszélj vele. Takarodjon már innen, amúgy hát berobban. Amúgy ha hozzávágod a táskát, akkor kijön. Csak nem kell használni ennyi minden. Jobban néz ki a háttér. Need to go. Egyszer, hogy robban minden. Ja, jó kis gombát. Te? Invincibility. Szasz. Állj már meg egy kicsit, trade-eljek veled, hülye. Állj már meg. With haste. Ez nem áll meg. Föl, hát ez fut tovább. Na, szavaztunk. Állj már meg. Állj már meg. Hopp. Állj már meg. Üldözz föl. Eltűnt. Van itt valami loot? Hogy fut utána. Van egy csomó loot. Vannak dolgok amúgy. Vannak ilyen nagyon szép kendelek is. Ide jött. Balen. There you are. Elraktuk őket, a főné beszél. Anyway, what do you say? Noble stock. Yes. Yes. There it needs noble stock. Then it needs double stock. Mushroom, good stuff. Shop needs all we find.
bone cloaks. Én szavakba beszélem. Baldurs Gate. Anything sourced here. Fairly high rate of profit. Mushroom. Powerful. Did it wants it for a brew. She's very good, my dearest. Very good at a brew. My words get away from me. You'll have to ask Dirith. She knows the ins and outs. Oh. Kapta egy kesztyűt fölni. Hát ez ilyen dobálós. Az jó, dobálós. Persze, az öreg már begombázod. Mint dobálunk kendeleket. Most találtunk sok kendel. Never heard of Get down, get down. Get down, get down. Ennyi volt itt lenn? Oh. Kiszabadítottuk a hülyét. Willit. Aha, Vilmos herceget. Jó, hogy tényleg most mentek egyet. És megvárjuk Szikitájét. Get down, get down. Most írta, hogy nincs kedve játszani, és inkább nem mondta, nem lelépett. Szép. At least things have stayed interesting. GG-t van még balznak a gyűrűje. Hozok inni, amíg Szikinek nincs kedve. De lehet sokáig nem lesz. Tessék, balz. Tudom, hogy ilyen hallja. Köszönöm. Az amúgy komoly. Mit lőttes őt? Jó reggel. Jó vagy? Aha. Egyszerre fájt a fejem, azt előttem egy kicsit. Hova kell menni? Hülye? Itt lent is jöttek amúgy. Én felém. Dread Hollows.
milyen... Looks abandoned. Erők már megfogszat akkor. Jó. Na, szép. Közül lootolgatom a dolgokat. Kösz. Perception failed. Szereted a időig? Mi? Gyere le. Nem tudom, a Perception. Ugyanabban az időben én is elbuktam, mint te. Ja. Beszoptuk. Jó van. Kardot próbáltatok kihúzni amúgy? Ekkor. Nem voltunk arra. Itt jöttetek be? Hol a faszomba volt? Ahol bejöttetek. Nem voltunk arra. De meg sem tudom nézni, olyan messze vagy. A jobbra gyertek majd. Ahogy tudtam. Crafting, mit tudok craftolni? Nézzem. Szart se. Sót. Hopp, meg ilyet. Majd te kard? Megvettem fönt. Ott. Nem tudtam vele semmit kezdeni, mert olyan szarokat dobtam, hogy... Tehát strength-tel is alig dobtam meg a dolgokat. 5-öt dobtam. Jó van, akkor strength, ugye? Meg dobtam 5-öt. Ezt ugye. Az jól néz ki amúgy. De mi van, bicser vagy egész? Aha, ezt ott hallottad? Na, hagyd nézzem csak. Így, hogy ezt nem gyújtva. Falár Melody. Tudom használni? Ez tényleg keménynek tűnik. Most mondjuk az viszének. A faszomnak jó lehet.
Foxnak. Faszomnak. Fox az staffos. Értem. De azzal csak az ugyanúgy ütni tud. Ezt nézd meg, te tudsz ilyet? Mit? Az mi? Így hadomászni? Aha. Én így tudok hadomászni. Hadomászni, ugye? Hadomász. Hadonász. Szedtem fel itt virágokat amúgy, de... Hideg van odakint, gyerekek, meg hó, meg ilyenek. De hülyeség. Igen, mert... Hol vagytok? Már kiszedtünk valami kardot itt. Excaliburt kiszed. Igen, zenélni tud a kard, képzeld el. Honnan szedtetek ti ilyeneket? Itt, ahol bejöttetek, itt találtam. Csak nem tudtam kiszedni. Strength-tel dobtam 5-öt, Sziki 19-et. Hát szép dobás akkor. És hogyan megyek oda hozzátok? Hát, én nem ott vagyok, én most itt már ne gyere ide, te voltál. nincs semmi. Nincs se? Nincs se. Szóval mi van? Hát pingelni valahogy? Place marker. Hol? Itt. Látjátok a markeren? Ja, de? Hát ott oldalra el lehet menni. Jó, majd ezt mondom alulról megyünk, akkor jó lesz. Oldalról is el lehet menni, de én tudom mi van ott, én már emlékszem itt. Na, elhetünk oldalról is majd akkor. Csak egy találkozunk már valahol? Mondjuk. Jövő követem Szikit. Azt nem biztos, hogy jó. Hey. Baj, hát két mentek egyet akkor, nem? Egész. Milyen éneklő kardod van neked? Melody? Igen, zenél a kard. Plusz egy performance. Komoly éneklő gyerek. Na. Arra kell menni, amerre vagytok? Hát gondolom, mert másfele Többfele lehet menni. De, tudunk másfele is menni, de erre is lehet menni. Hát akkor... Ja, ez bavasz van, jó. Akkor jöttem bavaszhoz. Szóval, hello, itt vagyunk együtt. Alucard, ami van cél, hogy melyik endinget fogjátok megcsinálni, vagy majd alakul? Hát egy, én nem is tudom milyenek vannak. Kettő, többiek még végig se vitték. Mármint főni, te. Én se vittem végig még amúgy, egyszer se. Csak nagyon-nagyon a végén voltam már. De végig nem vittem sose. Hopp. Úgyhogy majd alakul. Majd lesz valami, amit igen, majd kitalálunk. 20 ending. Hát van pár. Hopp, Perception Field, jó, meg. Na majd én megdobom. Na majd akkor majd nekem megdobja. Te világít kardod. Na majd nekem nincs kezedben semmi. Nem, csak egy fényű kezed. Most van? Most van? Lett, aha, oda varázsolta. Nos nekik? Na itt van előttetek valami hülye, ez itt. Én látom az Invisible, a hülye lebukkolsz. Ja, neked van izé, szemed. Igen. Hopp, Sziki vagy nem Sziki? Bavaz. Heard you stumbling. Can hear noise get you eaten down here. Ezt kell megölni. Gag call. Something hungry comes along. Így nézett ki aztán. Hoppá, goblinos kenyó. Mike Tyson ez is. Mike Tyson, geckajak. Hopp, Illithid Wisdom. Na, melyiket válasz a bavasz? Hát, ezt itt ki kéne ütni, nem? Azt mondják itt nekem. A Ciki azt mondta, Ciki azt mondta itt. Ezt mind meg kell ölni. Mondjuk előbb beszélgethetsz, ha áttanulsz valami jót, érted? Vagy jó az armorod, tetszik. Köszönöm. A sapkád. Hehe. Levette. Megfenyegettem. Levettem, mert szebb vagyok, mint a sapkám. Az dobás. Nyomod. I'll let you live. Mi? Hát én... Mi? Te hülye vagy? Az összes... Összessel azt mondtad igazából, de nem baj, mert tudunk közén is. Sneaky támadást is csinálni így, hogyha ilyen lesz. Share? You really are in the wrong place, sun scum. Try this for useful. Falling down a deep, dark hole is the kindest death you'll find in the Underdark. Jó, van, oda bedobunk téged akkor. Told you, hunting. Slave ran away, took Sergeant Thrin's boots.
Boots. Find the missing boots. Hopp. Na jó, én közben beállok a... Mellé A állsz? sorba. Ha. Ez jó ötlet, Ciki. Hopp. Megtámadtuk őket. Jó. Véget a párbeszédnek. Igen? Yes. Ezt bántjuk és Hetes balra? itt lent, geci. Az tényleg 7-es, mi 5-ösek vagyunk, genyó. Ja, vagy csak a boss 7-es. Csak ugye. Mage armorja van. Hát én ebbe beleütök 2-t. 1. Hopp, stone. Le kell lökni, te is tudod. Nem tudok lökni. Oda lököm mellé a hülyét. Azt jó lesz. Csak így bavaz nem biztos, hogy meg tudja lőni. Sose fogok jönni, ez a gond. Addig meghalok. Tényleg nem érek el. Mit tudok csinálni? Na boss, mindjárt hitanom, nézd. Bám, bám, bám. Már ebben vagy. Azt a kurva! Komoly. Nem vártál, de mondjuk nem kellett. Nem, akkor ezért... Már kattintottam. Ciki, akkor, hogy nem férek el mellettem. Nem látok senkit amúgy. Gyere közelebb. Nem tudok. Nyisd ki szemed. Ja. De jók vagytok. Toljak el még hát. Na jó, van, jók volt. Nem tudsz puffolni, vagy valami? Nem. Akkor enter. Már rámentem. Onnan megdobott. Hogy itt is vannak. Áú! Aha. 18, az dom lesz. Fire-be vagy fire-be. Ezek most felébredtek. Anyádat. Szükin. Te vagy Sziki. Van egy lugon mellett, téged megütnek most ketten is. Én nem egy, csak mert van. Úgy ráugrott. Nem is látni. Tripla akkor. Hol van? Nem tudom megütni. Felül próbált targetelni amúgy. Alattad. Az első lábadnak. Az nice volt. Ráugrottam úgy a gyerekre, hogy nem lehet. Ez volt 7-es, hát 2 hit hettétek. Anyád milyen akció. Hát de miért 2 hiteltük, hogy az belőtt fél HP. Igen. Ez a dolgom. Máshoz nem értek. És heal magadnak, nem? Jött lehet, passz meg, ezt figyeljetek. Az hogy leült? Aha. Azt a picsa. Rómba került, meg még stand is. Na hát az... Most elnyom. Jönnek. Jön a 3 hülye. Egyesével lépcsőn. Na engem mi kibánt itt, genyó? Opportunity attack. Tehát... %, ugye? Kellemetlen. Bírok az ablakon belőni. Picike. XT. Crit. Amúgy. Baz. De és ez bármennyiszer tudom nyomkodni? Egyszer long restenként. Itt nem írja amúgy, de... De rámész a Illit Power, akkor írja. Mire kell menni? Itt nem tudod megnézni, ott jobb fent amúgy, hogyha amikor kivetted ezt a spellt, akkor írta. De nekem írja, hogyha ilyen reaction van amúgy. Hogy on short rest, on long rest. Nem tudom, ezt miért nem írta.
Nyomjam, hogy ne. Lőjek bele csak hülyébe. De kutyosok. Ott az a főnök ott nézd, lent. Most hát nem főnök, de... Hát, ha meghal. Egy. Újra élet. Ja, újra élet. Egyszer újra élednek. Undead Fortitude-juk van. Van. Benyomok egy semmit. Enlarge, nagy lett dagat. Lett, ez mit jelent? Ha? Strength check. Ő ki tud lőni az ablakon? Én is be tudtam. Ja. Hagyjál már, genyó. Nem férsz el mellettem? Átugrik. Szöke! Beadott a gyerek, jó van. Hoppá! Ja. Ide leugrasz amúgy, nem kapnak plusz damage-et? Nem. Bagos volt az egyszer ugrás. Akkor lehet. Keci, not enough movement speed, bazd meg. Lucky. De bogosan mondja, előttem állsz. Vagy állok. Azt tudja. Fingd le őket, nem áll. Geci, ez a targetelés! Most ezt tudom használni, vagy nem? Nincs már, jó? Biztos tudod. De nem tudom. Rájött. Geci. Na, volt egy létre. Emberek. Kösz, akkor nem megyünk le a létre. Azt figyeld. Még le tudunk egy helyen. Mindjárt ráugrik, azt összetörik az is. Na, bim bam. Hopp. Nem, most ez mi? Tom. Hopp. That won't work. Jó kened. Nem, geci szár. Urg. Urg? Urg. Szóval és itt vagy? Kikenjük, nem? Hát ciao. Nem is lövök addig, amit te nem megölöd, I guess. Jó, azt ahogy. Akkor én megyek tovább, semmit tenni. Jó volt, hogy ki akartam mixelni, vagy mi, földnének a szarját, azt sétáltam hátra. Bernhard! Genyó, az fő van buffol rendesen. Ugye rám? Hopp, igen. Kiütötte amúgy a Ugibó. Tudod most mi lesz? Plus flame. Tudom, hogy benne van főni. Ajjaj. Ezek ne. Kenjed, genyó! Erre. Van nálam 100 millió hit köztök. Szép dam. Én is kenjek rá egy ilyet? Ne lőg le! Too heavy. Ne lőg. Ki a medve? Megsokkoltam a hülyét. Jó van, azért jöjjön még egyszer. Szóval rajtam múlik jöhet, én nem... Hoppá, ne? Lőd le bavaszt, lőd le a hülyét. Nem láttam meg egyszer. Ez volt bavasz. Szép print. Bokáját. Vannak nyilak.
Nekem izét kaptam, én axot, 622-es axot. De mit verekedtek? Semmit. Ó, az jó. Na jó, és akkor itt most karokányjuk, lejussunk? Vagy... Olyan vissza kell menni a izére, a bugyosokhoz. Something good here, I hope. Mushroomsokhoz. Hogy támadsz ilyen gyorsan? Pont van valaki. Köszi. Twitch-ba. Emberek amúgy azért tudtam, mert nem tudom, úgy elkezdett fájni, hogy nem ez csak így fáj, hanem mint ha izé. Pióca lett volna, azt a bárt kiszedte volna a szememet. Neked is? Beleszúrtad? Beleszúrtak. Más szemed lett most? Jobb, amúgy. Hát most éppen nem. Fáj. Volvónak hívjunk? Nem jobb, veszőfáj, vagy nem fáj? Most éppen nem fáj. Akkor jó. Ez autószív. Ezért. Na, az igen, meghalok. Kicsit izé könnyezett még a szemem és cédültem és tudom, azt mondom, jó van, akkor itt mögöttem az ágyat, most kényelmes lesz. Igen. Az van. Amúgy nem volt rossz. Ez halált ír nekem. Na jó. Azt mehetem. Főni, mit succeed-eltél ott? Hopp. Nyilakat. Ezzel lehet menni. Igen. Nyugodtan bavoznak amúgy, ez valami, nem tudom mi. Akkor én mehetek egyedül? Nem mehet egyedül. Jaj, Szikinek adtam véletlen. Tettál nekem? Valami nyilat. És én mire várok? Waiting for the players. Ott menj oda. De én nemre mentem. Én nemre mentem. Most mi van már? De menjünk vissza, nem? Beszélgessünk. Kivel? Hát le kell adni küldetést. Meg egy fekete még a képernyőn fele. Ezen a részen. XD. Feltépőztem a izéhez, Underdark Ikonikhez. Hello, gumbák! Hello, akarsz már vele gumbák. trédelni, vagy nem? Ez mi volt amúgy? I want to have a word. Jó Pete képbe, jó melót volna. Is. Beszélsz vele? Greets you with a harrowing elegy, cheerless as the music shifts, still melancholic, but now streaked with. Mi szó? Ezt meg kell venni. Don't. Peacebringer vagyok. Her condition is familiar. Poison, derived from a wild weed common to the Underdark. She'll need an antidote soon, most likely held by the poisoner. A Guardian Gate-et kinyitották, most mehetünk a lótér. Én meggyógyítom azt a kis embert itt. Az nem tudom, hogy gombagenyó. Gods, why are you helping me? No arguments there. Felt like a hook horror was sorting through my guts. But that cure did the. I thank you for your Valakinek help. ide kell hozni a Gods, fejét. garters. Meg kell ölni I egy don't have csöves. time for this. My kin need me. Nere. Névre hallgat. Maybe not. Csak ide hozzuk a We fejét can neki, pay. nem? We're Ironhand clan. Best. We were on an expedition down here when the Dwergar snatched us up.
I got away, but not the others. The Greys have them digging out some old ruin across the lake. A tó körül van. Megölhetjük, azt mondta. Just mining for materials. Megnyugszik. Nothing unusual. De milyen gyerekekkel beszélsz? Briefest hesitation, but enough. She's lying. But our work pays well. Help my clan and we'll make it worth your while. I swear. I swear you're lying. Ezt csak megdobjuk, nem? Dupla megdobás. Dobtatok már 30-at? Fine. It's complicated, but my clan has trouble back in the city. A blood feud. We were searching for something to turn the tide. That's all I can say. But it's worth a lot to us. Understand? No. You've done me a good turn and you deserve the truth. But that's as much of it as I can tell, I swear it. If you need to go your own way, I respect that, but still, I'm asking. Thank you. Only wish I could go with you. But here... I nabbed these boots from the Greys when I ran. I'll feel better knowing you're using them to kick some dweger ass. I'll mark where I made my escape. And wait here, I suppose. Not much choice, eh? Hey. Na. Nézem cipőt én is. Click heals. Aha, azt na, jó, felvettem. Mi ez a heals? Hadd nézem. Oh. Click heals. Na, mit beszélték? Itt kell megölni? Nere, úgy hívják, a tó környékén van, és meg kéne... Van fölöttünk egy quest. Le kéne vágni a fejét és idehozni a intruder. Mert akkor biztonságban fogja magát érezni. Meg amúgy kinyitott valami rituál kurva kaput, ahol... Itt te? Azaz. Aha, jönni már benn van. Csak az, amit kell csinálni? De be kell menni, és miénk a loot, ami itt van, azt mondta. Nincs itt semmi? Átbaszok? De van ott egy kék item, amit én most felvettem. Hopp! Ez egy sapka. Light armor. Nem öljük meg neki a gyereket. Invisibility ends early if you attack customers spell take action. Milyen sapkád van, Bauaz? Nem emlékszem. Nézd, ez el tudsz tűnni. Csak úgy. Ah. És most mit csinál? Momentumot ad. Investigáltál? Momentum pedig... Még könyvet találtál? Movement speed-et. Movement speed-et shopping van, ez... Shrouded Shadow az jobb lesz. Ez mind körbe kerül. Hát, ja, ez mind ilyet. Ez is pontba kerül, de... Kapsz egy ilyet. Na jó van. Remélem fölösleges. Hát pont, XD. Underdark fauna is a topic much written on, but this title has never appeared in any collection you've seen. Az jó amúgy. The scrutiny azt gondolom proves advantage, too ha much. láthatatlan vagyok. The lure of text melts away before your eyes. An illusion. Roll of blindness. What remains are simple instructions Roll of written in a ray spare megbetegszik. hand. The secret to forging adamantine. Adamantine. Forging adamantine. Forgod már ki adamantint. Melyik totyog? Ja. Ilyen hangja van totyogásnak. Komoly. Na jó, mehetünk. Jöttek totyik. Megöljük neki a hokit. Kit ölünk meg? Nerét. A tó környékén van. Úgyhogy én lemegyek a beachre. Gondolom, az a tó környéke. Hát, ja, a hajóra van írva, úgyhogy ez a következő helyen van, gondolom. És akkor az ott jobb fönt, az mi? Az is, hát onnan jöttünk. Ja.
Vagy nem? Tudom onnan, Nem onnan még jött. beszélni. Az nem tudom ki. Az a lift, ami nem működött. Mehet a hajó. Megnézzük a liftet, hát ha működik már? Nem működik. Nem tudhatod? Nem tudom. Ha még megnézed, nem nézed meg? Hajóka? Hát felül nem a hajóka. De itt majd nem, itt még nem végeztünk, majd az visszajövünk. I guess. Mehet a hajó. Na, még jobbra volt hely. Hát. Ki tudunk még menni? Leave. Én a hajón vagyok. Kihajóztunk, jelentem. Hát mert egy ember volt, aki döntött, te voltál. Ja. Akkor viszont hajózunk. Mi átjöttünk. Ciki ott maradt. Aha. És megbasznak minket, viszlám. Ciki, hogy maradtott? Ciki, te nem vagy a hajón? Nem. Igen, nem vittetek el. Elf, what are you doing on Gex Rath? Elf. Ez rasszista. Mikor mentettünk? Nem tudom. Most mentettünk a izénél, nem? Lootolásnál. Who are you? Előtt. Ja, a lootolás előtt mentettünk, szerintem. Hát az. Kenyed, nyomod. Kenyed. Nem sikerült. Get her, fellas. Végén. És most hogy van? Hol van Sziki? Nem tud jönni? Tudsz jönni? Valahogy. Hajó, nem tudsz rákattintani? Nincs itt hajó ember. Ja, az úgy nehéz akkor. Elvittétek. Jó. Na jó, van akkor. Akkor most már menjünk jobbra, nem? Mehetünk. Gabogabi. De nem volt mostanában Gabogabi, nem? Vagy mi volt? Nincs olyan gabba faszom. Itt lent más hang van, vagy de nem? Ottan, nagy nézem csak. Igen, Lootolás után. Lootolás után volt. Jó, ez nagyon jó. Hát sima. Na akkor. Igen. Oda. Hopp, ezek. Toppingelni, úgyhogy GG. Miért vagy ennyi HP? Nem szétvertek az előbb, amíg ti szétvertétek őket. Vannak lukak. Be akartok nyúlni lukakba? Tudom, én lejövök ide. Nothing but rocks. Kikötő van, de megnézzük, mi van itt. Valami van itt. Föl... Short vagyok. Reach into the holes. Le, fúj, belenyúltam a lukakba, genyó. Wisdom fail, de annak itt is belenyúltak? Hát ha. Tudom. Nem tudom. Amúgy nem fogsz tudni, mert nem vagy picike. Csak a picinek volt, shortnak volt a belenyúlás. Én inspektálom. Lehet adni valamit? Hát, nem az mindig zépe kerül pontban, igen. Nem kell megdobom úgyis buklán. Azt a mindenit. Főni povarnak is? Mit? Istennek. Hát itt a lukakban nyúlkálást. Nyugi, meg bele tudok nyúlni. Elég be tudsz. Inspektálni akartam előbb. Nem akkor nyúljak lukakba. Nekem miért volt short akkor? Belegehúzott volna engem valami. Na jó. Nem bírtam. Hát akkor ez jó. Mármint, hogy nem is kellett dobnom rá. Nem engedte. Ja. Abu-Gabi. Mi van, ne is belenyúljak? Inspektáld meg. Tudsz én?
Ebbe itt. Nem abba, balra. Tudod pingelni. The wall is riddled with holes. A suffocating stench of long rotten meat wafts out. Sima. 15-öt soha nem dobtam meg amúgy. Kritikus. Recognize the odor. The foul scent of carrion crawlers. Centipede-like aberrations that feast on the Fú, ilyen gilisztek, akik hallottak, az élnek. The creatures are either long gone or waiting Jó, ezt hát tudjuk használni az agyunkba. De ezek nagyobbak. The passage narrows and bends, Neki becoming belenyúl. impossible before you're even elbow deep. Ja nem, azért, mert most is azt mondta, hogy nem tudtok belenyúlni, mert mi a könyökötig se tudtok belenyúlni, mert hogy izé lesz. Keskeny, szűk. Azért tudtam én jobban belenyúlni. XD. Csak nekem meg a wisdom szar volt. Kutyafája. Ja, én pont mentettem, meg hasz. Fel akarnak robbanni itt mellettem. Hát lőd meg. Úgy is van. Meddő meg megy. Mi tank? Na? Gaba Gabi. Itt van valami fent, amúgy nem tudom. Vannak dolgok. Asian Tower, vagy mi az? Arcane Tower. Meg van zöld. Annyira segged eszik? Hogyne. Nagy maci segged. Pénzügy? The corpse regards you lifelessly. Na jó van, Geci. Fast, quick path. Through backpack. Too light. Az leesett, azt meghalt. Mushrooms. Work. The spells. Rossz gombára tippelt, leesett, meghalt. GG neki. Nem csináltok már. Megüzetem véletlenül azt a virágot. Ugráljál, Sziki? Itt a vízesés. Nem ide kellett jönni? Valami looter. Van benne egy kristály vízesésben. Nem, az híd vizesés. Itt nincs híd. Az a goblin helyen volt valami híd vizesés. Hogy ugrattál? Nem tudok odáig fel úgy. Hopp. Nézd a főnit. Ahogy meghal. Igen, egy. Ő is azt mondta, hogy rossz gombára lépett és leesett, meghalt. Én nem tudok oda felmenni, úgyhogy nem nyomjátok. Kicsit ugrasz, gondolom. Igen. Várj, most én nem tudok arra menni. Hol kell tudom ugrani? Ide? Jobb, még Vagy egy ide. jobbra. Vagy ide. Hát én próbálom. Hopp. Ezt nézd meg. Nem. Majdnem magam felé, a Super Mario-ra fel tudnék. Mencs csak elmegy, te lehet meghalom. Hát már el volt, de most behagytak szorúval, de most mi van? Hát én nyomkodom a bal klikket, mint a hülye. Viszem mindenhol az egeret, nem tudom. Nyom ki a jumpot. Most tartsd a bal legeret csak, és úgy forgasd magad. Nem mozog a karakter egyáltalán sehol. Mert nem, ott nem fér el. Hopp, most mozdult hát. Most onnan hát. Túl nagy disznó vagy. Hát igen. Mit csinál? Hopp, most? Aha. Mit csinál? Szétveri a falon. Hopp. Fel tudod legalább. Jó, lejövünk, mert... medve uraságom tudom. Menj már onnan! Hát bazd meg, ugorj magad alá! De nem lehet oda! Azt kell tudni. Ez a gyerek. Nem bírja el a medvét a gomba.
Fő, ne nyugodsz szögdése, mókenyó. Vigyázz, melyik gombára ugrasz, ha leesne meghal. Ajjaj! Hát szóltam! Veled minden rendben? Segítek. Nem lehet tovább ugrani onnan. De, van. Hogy ne lehetne? De medvébe próbálkozik még mindig, a teljesen hülye. De te miért nem változol át madárrá ilyenkor szüki? Persze, nem baj, nem baj. Actionbe kerül. Ugorjának tovább. Nincs nálam több. Dolgosítanak kéne. Bazdmeg, nyom meg a gombot, mondjad, hogy hello, nekem kell short rest, madár leszek. Ezt megnyomod. Medve az nem izé gombász. Úgy próbálkozzál, igen. Tegyél már madár. Geci. Hát ezt tudja a karaktered, bazd meg, hát változgatsz ilyen fosokká. Na nem. Ez mi? Mushroom circle. Menj bele, hát ha. Mentést kérek. Na, mi is váltunk menni. Hopp! Mi a hopp? Hülyék, itt be tudtam jönni a falon. Igen, illúzió. És az hova visz? Na? Tudjátok hova visz? Nem. Én tudom. És ti tudjátok? Tudni fogjátok. Átváltoztam ezébe, Varbiba. Azt nézd meg, mik vannak itt. Már nem, ez nem is az a hely, amire én gondoltam. Hirtelen. Na? Annak ki. Ott egy egész csirke, aztán hazud fogsz. Jó lehet. Ja, igen. És most? Most nem, hát itt... Hát átlátok, amúgy át lehet látni. Na jó, menjünk át. Jó, de hogyan mész el? Nem lehet itt felülni? Nem tud valaki felülni? Ez nem lehet? Hát itt nem tudom. Ez ki tud repkedni. Semmit nem lehet balra. Nem tudsz itt átrepülni felül. Tudsz így kiváltasz csak vissza izébe? Azt láttátok? Na hol vagy? Nyomkodtam, mint a barom, azt átmentem. Azt komolyan, hogy itt bal oldal, beugrom. Ezt ilyen. Már repül ugye, és fent lent mindenhogy tud menni. Van, akkor nézd. Mi a gece? Na menjél csak, mi van nála? Valamit csinálj már nekünk. Onnan nem tudsz kisétálni, hogy izé legyen? Nem tudsz azon átmenni? Tudjátok hol vagyok amúgy, ez a Witchnek a szarja. Yes. Csak ez is egy illúzió, csak hát... Várjál? Csak ide fogsz az ajtó elé? Igen. Belöklek. Most nem löklek be. Mint amúgy, van itt bármi, amire vissza kéne jönni? Mentsé egyet? Azt hiszem, hogy van-e valami olyan scrollom, vagy valamink, amivel lehet itt ilyeneket csinálni. Ez amúgy nem ez volt régen. Ez nem így volt régen. Tök, hogy még így is csinálják a játékot, amúgy fejlesztünk. Már látok itt Mask of Terrorosokat. Azokat öld meg nyugodtan. Ezek ugyanazok, amit megöltünk amúgy. Ja, ezeket öltük le itt, henteltük le. Jó van, ez jó van. Van. Szavasszuk ki. Szóval, hogy át lehet ezen jutni, igen jó.
Ezt szét kéne verni, de nem tudjuk, mert gyengék vagyunk. Itt nagyon durva dolgok vannak. Hopp! Várjál. Lehet, mindjárt intézek valamit. Lehet meghalok. Mentés kérek? Mentés kérek? Nézem Szikit addig mit csinál. Mi? Várj már te... Hát már voltunk, ahol te vagy Sziki. Igen? Az Yes. én jöttem le. Az az izé helye. Ott a boss előtti rész igen, van. ahol most kijöttél, az a... Ott volt a hulla. A Miriannak. De ide jöttem le. Igazából értelme nincs ide lejönni. Aha. Opció van. Nincs neki. Ja, hogy tudom, hogy hol vagyunk. Ennek tényleg nincs értelme amúgy. Most esik le, hogy mi történik a layout-tal. Lehet, hogy onnan tudtunk volna ide fölugrani, ezt észrevenni, és innen tudtunk volna bemenni visszafele, amúgy opció. Hát érted, fordítva az egész, ahogy most csináltuk. Hát innen jöttünk volna így be, itt néztünk volna, hogy bazeg mi van itt. Akkor tudtunk volna ugrálni ezért gombákon. Bazeg mi van itt? Ahogy fix ez történt volna. Amonnan jöttünk, az bazeg mi volt ez? Na jó. Mert ez a TP eddig, ahogy most bementünk, az izéhoz vitt, egyből oda vitt, ahol a halottnak, ugye a asszonynak a halott felesége volt, vagy férje volt a koporsóban, van, aki csak gömgönyű. Halottnak a csók? Igen. Ajaj. Gyere vissza, madár! Akkor mehetünk hajózni. De hogy mehetünk hajózni? Még itt van, boss. Van, hát több is van. Mi van itt? Ez most mi, valaki robbantani akar valamit? Átlőjönnek a turetek. Ja. Mi a madár? Világít a szárnyad. Igen. Itt jó, hogy van madár. Hopp, szavaztok. Igen. Tudom kapcsolni, vagy? Nem. Fel kell ugrálni? Nézz ki, ide jössz. Jobbra. Itt nézd, itt nagyon jobbra elnézem. Hol tudsz? Jaj. Várj egy kicsit. Nem tudsz oda menni? Mi valahol? Oda. A izé, túretet. De jobbra valahol. Mi van vele? Kipikpoketelem a túretet. Hogy pickpocketeled ki a túretet? Majd nem sebez sokat. Fuss végig, menjél végig.